Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladó újabb epizódjában. Mint láthatjátok, a podcast csatornában vagyok, tehát egy beszélgetés fog következni, hiszen be van fagyva minden, és ilyenkor a legjobb lehetőség, azt gondolom, hogyha hasznos beszélgetéseket ejtek meg neves horgászokkal, sportolókkal a horgászat témakörével kapcsolatban. Úgy látom, hogy ez tetszik is nektek, legalábbis a megtekintésekből az jön le, hogy nagyon szeretitek ezeket a beszélgetéseket. Aminek én nagyon örülök, viszont annak nem örülök, hogy ahogy néztem a statisztikákat, nagyon sokan nézitek úgy ezt a csatornát, hogy nem vagytok feliratkozva, ami nektek csak egy mozdulat, amit itt meg lehet tenni ezen a felületen, meg kell nyomni ezt a feliratkozás gombot, mert hiszen minél több a feliratkozója a csatornának, annál több jó tartalmat tudok készíteni, illetve hogyha tetszik, amit látsz, akkor nyugodtan dobj egy lájkot, kommentelj, illetve a szuper köszönet gombot, hogyha megnyomod, vagy pedig a leírásban található két támogatási linknek valamelyikével támogatod a csatornámat, akkor azt külön megköszönöm, hiszen azért ennek a csatornának, hiába gondoljátok azt, azért ennek vannak bizony költségei, és hát most már lassan kezd már túljutni azon a szinten ez a csatorna, hogy a saját kis önmegvalósításomat, magamnak egy játéknak indult ez az egész, ezt tudjam finanszírozni, úgyhogy ha valamilyen formában tudod támogatni a csatornát, akkor azt külön megköszönöm. Hát a mai vendégem egy olyan vendég lesz, akit sokan kértetek, és ezt higgyétek el, nem csak egy olyan féle ilyen youtuber vagy influencer duma, hogy mindenki ezt kért, az közben a kutya se kérte. Nem, valóban őt nagyon sokan szerettétek volna, hogyha mikrofon végre kapom, és hát köszönöm, hogy elvállalta a lehetőséget, vagy élte a lehetőséggel, és eljött a podcast stúdiómba. Szeretettel köszöntöm Döme Gábort a stúdióba, itt a Twire Podcast stúdiójában. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Csaba, nagyon szépen köszönöm a meghívásodat, örülök, hogy itt lehetek. Örülök, hogy neked interjút adhatok, vagy elkészíthetjük közösen ezt a podcastot. Miközben nem titok, hogy minden olyan cég, vagy induló vállalkozás, vagy YouTube csatorna, mindegy, hogy hogyan nevezem őket, akik hasonló jellegű tevékenységet folytatnak, mind-mind megtaláltak, és szerettek volna már egy podcastet készíteni velem. Időhiányában alapvetően ezekre nemet válaszoltam, illetve az sem titok, hogy a mi viszonyunk, a mi kapcsolatunk azért nem most kezdődött, tehát ha úgy tetszik, akkor a te megkérésedre örömmel mondtam igent, illetve az sem kérdés, hogy szememben te vagy a legszakmaibb egyébként ebben a tevékenységben, hiszen hát hány éve horgászom, és hadd kérdezem én tőled? Hány éve horgászom? Igen. Hát én nagyon, szerintem már 4 éves koromból vannak emlékeim, de már sokkal korábban is. Akkor te beerőztél engem, mert én 8 éves koromban kezdtem el horgászni, és ugye az sem titok, hogy mi egyidősek vagyunk. Az kérdés, hogy melyikünk tűnik idősebbnek, majd a nézők eldöntik. Életkorunkról is nyilatkozhatunk? Hát szerintem igen, nem titok. Nem titok, mind a ketten 71-ben születtünk, akkor egy gyors matek, 54 évesek leszünk ebben az évben. Én májusban születtem, május 4-én, te pedig? Szeptemberben. Hát akkor az idősebb az én vagyok. De mondom, hogy a nézők eldöntik, hogy melyikünk tűnik idősebbnek, de hát ezt te is írtassuk tovább. Egy biztos, örülök, hogy itt vagyok, és akkor kezdjük meg a beszélgetést. Az első kérdésem az rögtön az, ha már így szóba került így az indulás, hogy mikor kezdtél el horgászni. Nem annyira a múltról akarok majd veled itt különösen beszélgetni, de egy kis összefoglalást azért csináljunk már, hogy kerültél te kapcsolatba a horgászattal, kinek köszönheted azt, hogy horgásszá váltál? Igen, nagyon fontos a múlt, hiszen mindannyian büszkék vagyunk a múltunkra, a jelenünkre, de talán mi fontosabb az a jövő. Azok, akik kíváncsiak arra, hogy hogyan lettem én horgász, a mi YouTube csatornánkon tulajdonképpen mindent megtalálnak. Van is egy film erről, még drága megboldogult édesapámmal készült, amelynek a címe Hogyan lettem horgász. Itt elmondok mindent, hogy hogyan indult, de csak röviden. Tehát én 8 éves koromban kezdtem el horgászni, a horgászat szeretetével általános iskolás koromban fertőződtem meg, az osztálytársaim horgáztak, és akkor ők meséltek ennek a fantasztikus sportnak az élményeiről, és kedvet kaptam hozzá. De én akkor mindent próbáltam, tehát a lepkegyűjtéstől, a sörös dobozgyűjtésen, a hímzésen keresztül, a férfi tornán keresztül mindent próbáltam, tehát kerestem a magam útját, módját, hogy hogyan tudok kiteljesedni, de ez így van rendjén, tehát a gyerekeknek szerintem meg kell adni a lehetőséget, hogy tényleg több dolgot kipróbáljanak, és én magam sem tudtam, meg a szüleim sem hitték volna azt, hogy egyszer ebből az őrült sportból végül megélhetés vagy hivatás fog kialakulni.
illetve ugye abban a filmben, amit már említettem, ott egyértelműen elmondtam, hogy volt egy mentorom, édesapámnak a nagybátyja, Rokolya Imre bácsi, akire nagyon büszke vagyok, akivel sokat horgáztam együtt a Kiskunhalasi sóstó partján. Kiskunhalason születtem, mind a mai napig Kiskunhalason élek, és ugye ez a kiskunhalasi sóstó szerencsére mind a mai napig meg is van. Szóval ennek a partján minden megteszünk ilyet, hogy megmentsük, de úgy néz ki, hogy jó úton járunk. Egy biztos, itt kezdődött a horgász pályafutásom, és akkor hát innen indult minden. A Rokolya Imre bácsi, annak a Rokolya kollégádnak valamilyen rokoni szála van, mert kivel pontyozni jársz. Most pont láttam egy ilyen videót. Van egy híres csapattagunk, Rokolya Péter, de csak névrokonság van közöttük. Dolog érdekesség egyébként. Szóval az én családomban senki nem horgászott. Tehát később édesapám horgász lett, de általam. És azért lett horgász, mert megunta egyébként azt, hogy folyamatosan ugye 14 év alatti gyermeket akkor csak úgy lehetett elengedni horgászni, hogyha a szülői felügyelet biztosítva volt. Akkor, amikor az Imre bácsi nem tudott velem lenni, akkor édesapámat kértem meg, hogy jöjjön velem horgászni. És ő ott ült a csónaknak a végébe, és unatkozott. És akkor egyszer kezébe adtam a spicbotomat, hogy fogjon pár darab vörös szárnyú keszeget, mindenki ezzel kezdi. Láttam a csatornádon a podcastokat, mindenkinek az első a vörös szárnyú keszeg volt, apám is fogdozta a vörös szárnyú keszegeket, és akkor egyszer belakadt egy ponyba. És akkor mind a mesében, a rébát, amikor, megütöttem a mikrofont, amikor húzza, érted, hátra nézett, mert csörgött a csónak, mert csónakból horgáztunk, ő a csónaknak a végében volt, én az elejében voltam, és akkor csörög, nem csörögjön már, hát elzolod a halakat. És láttam, az öreg fáraszt, érted, tehát karikába görbülve a bot, húzza erőből, persze elszakadt a zsinó, és szó szerint hátra vágódott, belevágódott a csónakba, akkor mondott egy cifrát, és akkor a következő héten viszont elment, levizsgázott, kiváltotta a horgászengedélyt, és onnantól kezdve közösen horgáztunk. Tehát tulajdonképpen én voltam apám mentora, én tanítottam meg őt horgászni, de hát persze később jó érzéke volt hozzá, önállóan is nagyon szépen és eredményesen horgászott. Valahol hallottam egy beszélgetésben veled, hogy nagyon sokat köszönhetsz a szüleidnek abban a tekintetben, hogy bármilyen hóbordba kezdtél bele, ők mindenben maximálisan támogattak. Tehát mondtad ugye a lepkegyűjtéstől kezdve mindennel kezdtél foglalkozni, és azt gondolom egyébként, hogy ez a szülői támogatás, különösen a te esetedben, amikor igazából nem horgászott senki, ez kimondottan kiemelkedő. Nekem annyiból könnyebb volt, hogy édesapám is horgász. Igen, tudom. Azért vitt magával, mert nem tudott hova rakni, gondolom, aztán ott útba voltam neki. A horgászatot ugye 8 évesen akkor elkezdted, magával a versenyzéssel hogyan kerültél kapcsolatba? Mert azt lehet, hogy ma már, aki most kezdek téged követni, lehet kevesen tudják azt, hogy azért neked elég komoly versenyzői pályafutásod van. Röviden, nagyon szívesen beszélek a versenyszerű horgászatról is, hiszen az életem meghatározó része volt, sőt egyértelműen kijelenthetem azt, hogy ilyen eredményes horgásztá tudtam válni, az a versenyszerű horgászat nélkül nem valósulhatott volna meg. Mit ad a versenyzést? Rendkívül gyors észjárást. Ugye a verseny ideje limitált. Kezdetben, amikor te is meg én is kezdtük a versenyszerű horgászatot, akkor a versenyidő 3 óra volt. 3 óra és az a horgászat, a versenyszerű horgászat egyet jelentett az úszós horgászattal. Nem volt semmilyen más módszer. Mi most jelen pillanatban segíts nekem, hány különböző szakákban rendeztek magyar bajnokságot? Pont most néztem, mert az idei évben már 32 különböző országos bajnokságot indítottunk. Most gondoljatok bele, 32 különböző szakák van. Jó, ebben benne van nyilván a női, ebben mindenben ziszi, stb. De hát akkor is most már ugye lehet választani, csak úgy csapongva az úszós horgászat mellett, ami egyébként már fénykorát tekintve szerintem rég letűnt. Nyilván nem akarom temetni, de nyilván a népszerűsége megkopott. Emellett ugye ott van a féderes horgászat, ott van a nagyponty horgászat, ott van a pergető horgászat, annak ezernyi változata, a street fishingtől kezdve, ugye a csónakos, a partja, stb. Ott van a casting, szóval annyi szakág van, annyiból lehet válogatni, hogy most tényleg már nem azon csak egyfajta módszerre koncentráljuk a versenyszerű horgászat. Nekünk nem volt más lehetőségünk, úszós horgászat, egyelő versenyhorgászat. De abban is 100%-ig biztos vagyok, hogy aki megtanul úszóval horgászni, annak a későbbiek folyamán egyetlen módszer sem jelent problémát. Igen. Egy tök egyszerű dologról hadd meséljek, a legtöbb embernek problémát okoz a mederfenék pontos megmérése. Tehát 20-os készség, amikor azt mondjuk, hogy érintőn horgászol, vagy pedig 5 centit leteszel a mederfenékre, erről egy átlag horgásszal beszélgetsz, akkor az nevet rajtad. Figyelj, túlúzom, aztán akkor majd lesz, ami lesz. Míg tudjuk, hogy a versenyszerű horgászatban centimétereken múlik sokszor a siker, hogy az valóban úgy van-e felkínálva, és ott van felkínálva a csarja, ahol kell. Szóval ezeket én megtanultam, begyakoroltam, de
Ha már a 20-os versenyszerű horgászatról beszélünk, 14 éves koromban kezdtem el ezzel foglalkozni, azonnal az első horgászversenyemet, amely a Kiskolcsi Sóston került megrendezésre házi versenyt, megnyertem. Ott Temesvári Gyula és Hári Tibor barátaim, későbbi barátaim felfigyeltek rám, ők belevettek a megyei csapatba, a megyei bajnokságon mindjárt ott voltam a dobogón, szóval jól indult ilyen szempontból a horgászverseny karrierem, sikerélményem volt, nyilvánvaló, még nagyobb elánnal vetettem bele magamat, és onnantól ezzel nem volt megállás. De, és itt jön a de, eljutottam arra a szintre, amikor tulajdonképpen már csak a magyar bajnokság, magyar válogatottság hiányzott. Ezek is teljesültek, de te tudod, hogy egy hányatos sorsú ember voltam, ami azt jelenti, hogy én a rendszer ellensége voltam, hogy mondjam ezt másként. Így. Tehát ugye belekerültem a magyar nemzeti válogatottba, életem első repülő útját, első külföldi horgásztúráját is egyébként annak köszönhettem, hogy megnyertem a magyar nemzeti válogatott válogatóversenyét, és Portugáliába kiutazó nemzeti válogatott első számú tagja lehettem 22 évesen. Szóval soha nem repültem, ott is jól eredményt értem el, életem első világbajnokságán megadott az nekem, hogy szélső helyet húzzak. Nem tudtam megnyerni, de szektor 2-es csináltam, a csapatból magas a legeredményesebb voltam. A második fordulóban a közepére kerültem, vagy sűrűjébe kerültem, ott már nem értem el olyan nagy eredményt, de akkor is a csapat legeredményesebb tagjaként fejeztem be az első világbajnokságot. Onnantól kezdve tulajdonképpen a nemzeti válogatott tagja voltam, több világverseny indultam, amíg el nem jutottunk Belgiumba. Mikor volt azt, emlékszel rá? Az évszámon nem vagyok jó, most azt meg kell néznem. Belgium az ilyen 2004. Igen. 2004. Hát 20 évvel, 21 évvel ezelőtt, majdnem megdőlt ez is, szóval 21 évvel ezelőtt tulajdonképpen eljutottam a csúcsra. Ebben az évben, ez azért is eredményes, vagy azért is emlékezetes, mert Walter Tomi megszerezte Magyarország első egyéni világbajnoki címét. Walter Tomi világbajnok lett, Ambrus Tibi egyéniben harmadik lett, és a csapat pedig a harmadik helyen végzett. És akkor itt az eredményhirdetés után, itt a magyar elit összegyűlt, és akkor készült egy fotó, amelyen Szalai Ferenc, nevezzük néven, az akkori Magyarországos Horgászszövetségnek az elnöke, is odajött, és Pankotai Gellért, aki az akkori konkurens horgászújság meghatározó szerzője, Szalai Ferencnek az első számú ellensége, mondta, hogy amikor készítette a csapatfotót a Pankotai Gellért, hogy figyelj Feri, állj már létszes le a képről, vagy menj már arrébb, légy szíves, mert én ezt a magyar horgász helyett ugye a sikeres sporthorgászban szeretném leadni, ott pedig nem szívesen nézzük, hogy te rajta vagy. Ekkor volt a Ferinek a feje, de félreállt, elkészült így a csapatfotó, és hogy hazaértem, én kaptam egy értesítést, hogy fegyelmi eljárás indult ellenem. És egyszerűen nem értettem, hogy mi történik, fegyelmi eljárás ellenem. És a Szalai úr nekem címezte egy az egybe direktbe azokat a mondatokat, amelyeket Pankotai Gellért mondott, hogy álljak arrébb, menjek le a megalázó volt ez számára nyilvánvaló ez a helyzet. Egyébként valóban megalázó volt, tehát ott mi is döbbenten néztünk, de ugye Pankotai Gellért nem fért senkitől akkor sem, meg most sem. Ő neki nem mondja meg senki. Szóval Szalai az lejött onnan a képről, ezt mind nekem apostrofálta, nekem írta, hogy én mondtam azt, hogy menjen arrébb, nem lehet rajta azon a képen, amelyen ugye a csapat is rajta van, ezért fegyelmi eljárás indul ellenem, illetve a horgászattól azon hatállyal eltilt, a versenyszerű horgászattól eltilt, stb. Azt hittem, ez vicc, egy rossz vicc. Nem. Ezt végigvitték ezt az eljárást, lefolytatták ezt a fegyelmi eljárást ellenem, úgyhogy engem meg sem hívtak, nem is adtak lehetőséget arra, hogy én védekezzek. A csapat minden egyes tagja ezen felháborodott, mindenki kiállt mellettem, ugye a szövetségi kapitány, a Walter Tomi, Ambrus Tibi, mindenki mellettem állt, egy ilyen óriási közfelháborodás alakult ki, nem lettem elítélve, de soha többet, amíg a Szalai benne volt a vezetőségben, én nem lehettem a magyar nemzeti válogatott tagja. Szép történet, mi? Hát nem szép történet. De igaz. De igaz. Ez 10 évig tartott, ez az üldöztetésem, úgy tetszik. Igen. Mondok én erre majd neked valamit, nem tudom, hogy ezt mondtam már neked. Figyelemmel kísértem én akkoriban a versenyzői pályafutásodat, mert ennek ellenére te nem hagytad ezt abba. Folyosan csináltad, így van, hát nem lehetett, az életem része volt. És velencei evezős pályán volt egy országos bajnokság, talán harmadik helyezést is értél el rajta,
És ugye akkoriban még nektek mondom, akik esetleg nem tudjátok, hogy úgy volt a csapat kinevezés, hogy amikor vége volt az országos bajnokságnak, akkor a kapitányot felsorolta a nevet. Ez ilyen történt, igen. Mindenkit megkérdezte, mondta, hogy nagyjából hova lesz a világbajnokság, mi lesz a költsége, ki tudja vállalni ezeket a költségeket, amiben ez fog kerülni. Igen, mert akkor nem volt még az a támogatási rendszer, mint most, akkor mindent saját zsebből fizettünk. És azt hallottam csak, hogy Németh Laci félrevonult, fölhívott valakit, Veri bácsit hívta fel, és akkor annyit hallottam csak a beszélgetésből, hogy oké, de tehát értsd már meg, hogy tehát harmadik lett a egyéni bajnokságba. Nem? Jó. Tehát itt a saját fülemmel hallottam azt, amikor valóban ez az üldöztetés ez megtörtént, mert hallottam, ahogy a beszélgetésből egyértelművé vált, hogy rólad volt szó, az egyeztetés során is mondta, hogy annak ellenére sem kerülhetsz a válogatott csapatba, hogy harmadik lettél. Ez egy nagyon erős, hát... De ez egy nagy tüske benned akkor. Mind a mai napig, viszont nagyon érdekes, hogy azok az emberek, akik, most hogy mondjam, üldöztetettek, vagy egy céltól el akarják őket tántorítani, ha valóban elhatározott, eltökélt és erős mentalitású ember vagy, akkor ez egy olyan plusz motivációt ad, hogy már csak azért is. Nem szoktam csúnyán beszélni, de bassza meg, azért is megmutatom. Hát ez annyira bennem volt, és annyira bennem van mind a mai napig, és látod, hogy fölhergelem magamat, miközben erről beszélek. Ezt nem titkolom, tehát ezt ki kell mondjam, kerekperec, mert ok nélkül lettem félreállítva, akkor, amikor ütögetem ezt a mikrofont állandóan, amikor a legaktívabb, legeredményesebb voltam az úszós versenyző horgászatban, akkor nem tudtam tulajdonképpen érvényesülni, és ez lehet, hogy hát nem lehet biztos, mert onnantól ez a magyar csapat jó eredményeket ért el, ez több olyan érmet vett el tőlem, amelyben részem lehetett volna. Szívem, lelkem beletettem, de akkor is megfogadtam, hogy én nem adom föl, biztos vagyok benne. Egyértelműen kimondtam, kitűztem, és ez még egyszer mondom, később életemre meghatározó, magyar bajnok leszek, bármit is csinál Szalai Ferenc, én világbajnok leszek, bármit is csinál Szalai Ferenc, és minden célomat, amit a horgászatban kitűztem, azt el fogom érni. Ezeket annyira erősen, tisztán kimondtam, annyira erősen, tisztán akartam, hogy végre is hajtottam. Tudni kell, hogy úszós, versenyszerű horgászatban magyar bajnokság az nem aratott, magyar bajnoki cél nem aratott meg. Ugye a legjobb eredményem a világbajnoki bronzérem, és a későbbiek folyamán jött egy másik sport, másik horgászati tevékenység, a féderezés. Tudod, hogy a féderszó Magyarországon miért így hangzik el, hogy féderezés, vagy féder? Olvastam erről egy meghatározást, hogy két irányból közelítették meg. Az egyik az a to feed, a angolból az etetés, a másik pedig a németből a feder, de ott az csak egy darab evel írják, ami a rezgést jelent, azt hiszem, hogy talán ennek a kettőnek a megnevezéséből valamelyik, nem tudom. Segítem, sok egyszerű megoldás. Ugye nem titok, hogy a féderezés alapvetően Magyarországon nem azt mondom, hogy csak tőlem indul, de nagyon sokan hozzám kötik. Az alapokat azt gondolom, hogy nekem sikerült Magyarországon úgy letenni, hogy végül arra építkezve nagyon sok ismert horgásszal közösen ilyen népszerűvé váljon. És mivel a publikációim, a média hátterem nekem volt akkor is úgymond a legerősebb, és mivel az angol tudásom akkor mi nagyon szegényes volt, ezért ezt egyszerűen fédernek mondtam, és utána többen kritizáltak, hogy de hát ez egyértelműen a feeding, tehát ez feederezésnek kellene említeni, mondom, milyen hülyén hangzik ez, hogy feederezés. Hát mennyire jobban hangzik, hogy féderezés. És a Walter Tom is egyszer erről adott egy interjút, azt tetszett az a beszélgetés, ezt így kell elfogadni, Magyarországon ezt így nevezik, mert Döme Gábor is így nevezte, úgyhogy ennek ennyi a rövid története. Most már nyilván ezen mosolygunk, de most azon mosolyognak, aki esetleg azt mondja, hogy feederezek. Tehát mi van? Hát ez Magyarországon féderezés. Egyébként idegenül hangzik. Ez, hogy most kikezdte el először, én pont, mikor felkészültem belőled ugye a magyar horgásznak az archívumából, hát megvoltam egy kicsit ijedve, mert hát iszonyatos sok találatot dobott ki a nevedre, már csak azért is, mert rengeteg szakmai cikket írtál, ugye benne voltál a szerkesztőbizottságban is, tehát ott is, tehát nagyon nehéz volt kiszemezgetnem a lényegi tudást, de volt egy Ha rezeg a Spitz néven jelent meg egy írásod, először a Winkler-Picker botokkal, lengőspicces botokról. Tehát az első, azt gondolom, hogy lehet, hogy sokan fédereztek, vagy feedereztek, de az biztos, hogy aki először így publikált róla, az te voltál, és még mielőtt valaki rácsütné azt, hogy te csak egy finom szerelékes
író voltál, ez messze nem igaz, mert süllős cikkeket is láttam, csukásokat, már akkor voltak nagypontyhorgászatos írásait, tehát te igazából egy ilyen mindenevő voltál szerintem már a pecába akkor is. Ezt teljes mértékben meg tudom erősíteni. Nyilván, hogy akkor lett volna pergetőversenyzés, magyar bajnokság, lett volna nagyponty bajnokság, nagypontsos horgászat, olyan szinten lett volna, mint most, akkor valószínűleg ezekben is mind-mind próbáltam volna magad megmérettetni, de ugye újfent visszatérve a versenyzésre, akkor a versenyzés egyet jelentett az úszós horgászattal. De emellett én ősszel kizárólag csak ragadozóhalakra horgáztam, én voltam a tavunknak a süllő királya, szóval, tehát amikor tudod, mondják, hogy jaj, maradj már te a féderezésnél, tehát amikor látják azt, hogy a világba elmegyek, és vagy Magyarországon bárhol máshol ragadozóhalakra horgászok, nem akarom megsérteni a kritizálókat, de szinte biztos, hogy sokkal magasabb szinten vagyok, ebben is, mint az átlag, és akkor ezen nem mondtam semmi túlzót. Visszatérve a féderezésnek az alapjaira, ha jól emlékszem, ez 1994-ben volt? Igen. Tehát ugye, és azért 1994-ben, mert ekkor voltam a Töröcskei víztárzón egy olyan horgászversenyem, ahol a fődíj egy Browning féderbot volt. Akkor innen. Így van. Tehát sikerült azt a horgászversenyt megnyernem. Az egy úszós verseny? Ez egy, hát természetesen. Tehát És úszós versenyen egy féderbot. úszós versenyen a főszponzor az a Browning volt, magyarországi forgalmazója, és a fődíj az, ahogy említettem, egy Browning féderbot volt, egy 3,3 méter hosszúságú, nagyon igényes, szép kivitelű bot. És amikor készítettem, mondom, milyen érdekes matchbot, milyen nehéz, vagy milyen, hát ugye a matchbotokhoz képest nehezebb volt, meg milyen merev. De érdekes az a vége. És akkor hazamentem, és akkor otthon még rázogattuk, Pintér Zoli kollégámmal húzgáltuk, és akkor sóhogtattuk, és ugye nem voltam még akkor tisztában az, hogy ennek a spiccét, a rezgő spiccét azt lehet cserélni, és bele kell rendesen dugni. Benéztem, hogy mondom, milyen van egy tartalékspicce, és ahogy sóhogtattuk, ez a rezgőspic kirepült, beleverődött a betonba, és eltörött. Tehát így kezdődött a féder botos ismerkedésem, és akkor rájöttünk, hogy ennek cserélhető a vége, de mondom, milyen jó, hogy van egy tartalék, mert akkor így tudok vele horgászni. De akkor még az rohadtul nem állt össze, hogy ezzel fenekező, fenéken felkínált, végszeréken módszerrel kell horgászni. Elkezdtem utána nézni, nagyon kevés volt a felelhető szakirodalom, hát hogy akkor még nem volt internet. Hol találtál róla egyáltalán leírás? Nem, magyar oldalon biztos, hogy nem. Könyvtárban. Könyvtárban? Könyvtárban kerestem, képzeld el, és találtam, és ahogy említetted, német szakirodalmat találtam, és akkor ott magyarázták, hogy rezeg a spíc, hogy ezt meg hogy kell elhelyezni. Ugye totál nem állt össze bennem, hogy itt ezt a parttal nem merőlegesen, hanem párhuzamosan kell elhelyezni. Ugye itt a spíc jelzi a kapást, tehát ezek most ilyen mókásak azok számára, akik ugye fédereznek, metódoznak, vagy bármelyik ágát alkalmazzák a féderezésnek, ez totál nem állt össze. Na mindezeket összegyűjtöttem, ezeket az információkat, és akkor egyáltalán milyen végszeréket rak össze. Hát nem volt egyetlen egy féderkosár sem, nem volt semmi, ami alkalmas lett volna arra, hogy a bot méltó társa legyen. Szóval ezek ilyen összvér dolgok voltak, de elkezdtem ezzel próbálkozni, és paromira megtetszett, fogtam vele keszlegeket, és egyszer fogtam vele egy pontyot. És akkor ting, fölvillant a lámpa, ezt akarok foglalkozni. Illetve én mindig kerestem az utamat a horgászatban is, én kimondom Kerek Perec, most a kamerában nézek, igenis egy magamutogató, exhibicionista ember vagyok, szeretek szerepelni, szeretek beszélni, szeretek mesélni, és ez onnan adódik egyébként, hogy én gyerekkoromban színjátszó szakkörön is aktívan részt vettem. Üdhatóba. A kötek is. Szóval filmben is szerepeltél. És én ezt imádtam, amikor kiálltam a színpadra, és mindenféle lámpaláz nélkül előadtam egy színdarabot, vagy előadtam egy verset, vagy bármit, és a végén megtapsoltak. Tehát aki szeret szerepelni, igenis, az mire vágyik? Az elismerésre, a tapsra, arra, hogy megdicsérik. Ezt kevesen merik kimondani. Én nekem mind a mai napig úgy, hogy több százezer ember követ, igenis jól esik, amikor megállítnak az utcán, vagy odaírnak egy kommentet a filmemhez, vagy bármelyik posztomhoz, Gábor, szívből gratulálunk, ez nagyon szép teljesítmény. Köszönöm szépen, esetek döntő többsége azt meg szoktam köszönni, ez nekem jól esik. Szóval a horgászatban is kerestem a kiteljesedésemnek a lehetőségét, kerestem azt, hogy hogyan lehetek más, mint az átlag, hogyan lehetek több, és mondom, ez a bot, ez hozzásegít engem ahhoz, hogy más mutassak be, mint amit egyébként az emberek megszoktak. Nyilván most ez nagyon gyorsan halad már, amikor kipattan a fejedből a szikra, akkor Google vagy AI segít neked abban, hogy hogyan valósítsd meg, és akkor tulajdonképpen egy napon belül megvan a programterv vagy az üzleti terv, hogy hogyan kell ezt megvalósítani. Akkor évek teltek el, akkor minden olyan lassú volt, olyan körülményes, nem volt információ, ennek ez volt az oka, minden maguknak kellett kitapasztalni.
De amikor készítettem az első féderbotot, és mondjuk a második, harmadik év után, amikor elkezdtem elő publikálni, és kaptam visszajelzéseket, akkor én eldöntöttem, hogy ezzel a féderbottal egyszer magyar bajnok leszek. Nyilván nem ezzel, de ez a módszer magyar bajnok leszek, lesz magyar bajnokság, és ezzel világbajnok leszek. Ezeket így határozottan kimondtam. Hangosan nevetett mindenki körülöttem. Folytatást tudod? Hát igen, a folytatást ezt ugye látjuk, sőt, már még ezen is már túllendültél, mert ma már, hát nem is tudom, ilyen horgász polihisztorrá váltál lassan, tehát még tényleg a pergetés, abban még nincsenek videók, de majd lehet az is eljön. Tévedsz, vannak. Vannak? Elnézést kérek, de minden filmedet nem tudtam. Krisztián rengeteg. Van több pergető videóm is. A legutolsó az a Balatonon készült elmúlt nyáron, amikor harcsára pergettem. Igen. De süllőpergetős, csukás olyan nincsen, mert én arra gondoltam, hogy nem... Timerre, meg Lenokra pergettem Szibériában. Az, ami... Ez egy más műfaj. Igen. Azt láttam. De ami kifejezetten süllőre... De pergettem, mert a Tiszatavon pergettem egyébként. Tehát igenis, csukára is pergettem, igenis, süllőre is pergettem. Tehát készünk minden. Visszatérve erre hát én nem tudom, hogy fanatizmusnak lehetem mondani, vagy iszonyatos céltudatosságnak, azért ez már egész gyerekkorodban jellemző volt rád, legalábbis ahogy én olvasgattam az életrajzodat, vagy így utánad, 14 évesen te Kerek megmondtad, hogy te a horgászatból akarsz élni, és mit szólt ehhez a család? Hangosan nevetett mindenki. Hát tudod, amikor leül a család, ez a szokásos, a pályaválasztás előtt vagy, 8-os vagy, kisfiam, akkor hova mész tovább tanulni. És akkor én kitűnő tanuló voltam végig általános iskolás koromban. Nekem a számítástechnika tetszett. Én végül is ugye egy olyan középiskolába mentem Kecskeméten, ahol számítástechnikus közgazdászként végeztem. De ugye nem volt, és mind a mai napig nincs horgásziskola. Holott 100%-ig biztos vagyok benne újfent, sokat gyár emlegetem ezt, hogy lenne rá igény. És igenis kellene nekünk nevelni horgászokat, mert maga a horgászipar, a horgászszakma igényli a szakembereket. De erről majd mesélünk, vagy beszélünk később. Szóval 14 évesen én egyértelműen eldöntöttem, és ott a családi ebéden egyértelműen kijelentettem, hogy én profi horgász szeretnék lenni. Én a horgászatból szeretnék megélni. És akkor miközben kilevette magát mindenki, akkor a nagyapám kérdezte meg azt, hogy drága kisfiam, tehát mennyi halat kell ahhoz megfogni, eladni, hogy végül abból meg lehessen élni. És akkor itt jött a csattan, és akkor mondom, hogy drága papa, én a megfogott halaimat visszaengedem. Én ezeket nem szoktam eladni. Hát akkor végképp nem értem, hogyan lehet ebből majd megélni. Hogy teljesen őszinte legyek, én sem tudtam. Tehát fogalmam nem volt, hogy hogyan lehet ebből megélni. Akkor már hallottam azt, hogy vannak Angliában, Franciaországban, Németországban olyan teszthorgászok, akiknek a hivatásuk a horgászat. Milyen menő ez? De Magyarországon nem volt ilyen. Tehát nem volt követendő példa, nem volt olyan, akit le lehet úgymond másolni. Most már sokkal egyszerűbb azok, akik elhatározzák hozzám hasonló módon, most jelen pillanatban megnézik ezt a videót, mert nyilvánvaló ennek a beszélgetésnek egyfajta inspiráló jellegés kell, hogy legyen. Tehát ne csak az, hogy mi volt a múlt, hanem az, hogy szeretném azt, hogy amikor megnézitek, akkor elhiggyétek magatokról, szándékosan a kamerában nézek, hogy igen, képesek vagytok ti is arra, hogy hasonló életutat végigjárjatok, és hasonlóan sikeresek legyetek. De nyilván el is fog majd beszélgetni, azért ez nem ilyen egyszerű, hogy csak kimondom, hogy profi horgász leszek. Nagyon sok olyan dolognak be kellett következni az életemben, amelyek alkalmassá tettek arra, hogy most erről beszélhessek, és itt üljek veled szemben. Ilyen fordulópontok voltak, amikor elvégeztem a középiskolámat, akkor egyértelműen lehetőségem lett volna tanulmányi eredményem alapján arra, hogy főiskolára vagy egyetemre menjek. Én nem végeztem főiskolát, nem végeztem egyetemet, hiába lettem volna alkalmas vagy képes. Így ültem az osztályfőnökömmel szembe, mint ahogy veled, és akkor Fazekas Istvánnak nevezik az úriembert, minden napig tisztelem, kedvelem, szeretem, és mondja, hogy Gábor, akkor te hol mész tovább tanulni? Mondom, nem megyek tovább tanulni. Gábor, miért nem mész tovább tanulni? Mondom, István, ismersz, tudod nagyon jól, hogy őrült fanatikus horgász vagyok, és ebből szeretnék megélni. Gábor, egy kicsit féltelek, tehát nem hallottunk még erről, tudjuk, hogy elszánt egy céltudatos gyerek vagy, de szerintem ebből nem fogsz tudni megélni. István, bíz bennem. Amikor osztálytalálkozó van, amikor leülünk, mindig, minden alkalommal ez szóba kerül, és az osztálytársam is mondják, hogy basszus, te már akkor tudtad és kimondtad, hogy ebből fogsz megélni. Szóval persze ez nem ilyen egyszerű volt, el kellett helyezkednem, dolgoznom kellett, kezdetben ugye
az Ikarusz kiskolasi gépgyárában dolgoztam, később, amikor végeztem a katonasággal, a sorkatonai szolgálattam, 1 évig voltam katona. Te voltál katona? Igen, és egyébként, ahogy néztem, hogy te mikor dolgoztál a határőrségnél, én pont akkor voltam katona, csoda, hogy nem találkoztunk. Én Kiskunmarason voltam határőr, és te ott dolgoztál ilyen informatikusként. Így van. És én pont abban az időszakban, amikor én katona voltam. Később informatikusként, ahogy mondod, dolgoztam a kiskolasi határőrségnél, és emellett minden szabadidőmben, minden hétvégében horgászversenyen. Igen, találkoztunk. Engem nem engedtek. Minden hétvégében horgászversenyen voltam, volt a fizetésem 5000 forint, ezzel szemben elköltöttem itt 25 000 forintot, a különbözetet csak egy módon lehetett előteremteni, minden plusz munkát elvállaltam, mindent csináltam, nagyon megterhelő volt, és az osztálytársaim, a munkatársaim mind azt mondták, hogy flúgos, tehát ez egy őrült agymenés, amit te csinálsz, egy őrült menetelés, aminek nincs vége, de hát egyedül voltam, hittem magamban, csináltam, amit csináltam, és tényleg erőn felül vállaltam, de így utólag visszanézve ez egy befektetés volt a jövőbe. Egy őrült menetelés, és a fordulópont az életemben az akkor következett be, amit magam is hoztam, most kihajlok ebből a mikrofonból. Jó, oldal a mikrofon nyugodtan. És akkor megmutatom nektek azt, már most relikvia, vagy nem tudom, minek nevezzem. Hát erekjék. Vagy erekje, igen. Van egy ilyen, hogy folyóvízen, finomszerelékkel az mér, vagy finomszerelékkel 2 folyóvízen. Volt ennek egy finomszerelékkel 1 változata, az már nincs meg sajnos, az volt az állóvízi változat, és ebben tudjátok mi van? Tehát most nyilván mi véglegtanácsra tudjuk, hogy mi van benne, de azok a fiatalok, akik ezt nézik, azok el tudják képzelni, hogy mi ez. Ez egy VHS kazetta. Ez volt tulajdonképpen az első, pontosítok, a második filmem, amely elkészült, és akkor még ugye nem YouTube-on adtuk le a filmeket, hanem VHS kazettán adtuk ki, és ezért emberek hajlandók voltak pénzt adni, nem is keveset, de hát akkor ilyen 1000 forint körül volt. Igen. Tehát ezek drágák voltak, és higgyétek el, hogy ezekből a VHS kazettákból, majd később ugye áttértünk a DVD-re, ezekből több ezer darabot eladtunk évente. Tehát volt, amelyikből 20 000 darab is elment egyébként, de azért volt ez ennyire sikeres, mert ha belegondolsz, abban az időszakban nem volt nagyon más, amiből lehetett volna tanulni, és információt szerezni. És ugye én nagyon kényesen ügyeltem arra, hogy a filmémet úgy készítettem el, hogy nem magamnak csináltam, mert ugye nagyon sokan elkövetik azt a hibát, hogy olyan magas szinten beszélnek, olyan magas szinten horgásznak, és olyan magas szintű filmek csinálnak, hogy ők maguk sem értenek meg. Most ez semmi túlzás nincs. Én nagyon kényes ügyeltem arra, hogy a legegyszerűbb szavakat, a legegyszerűbb dolgokat bemutatva a lehető legközérthetőbben mutassam be. És ez mind a mai napig jellemez rám, amikor egy módszert bemutatok, akkor egy kicsit elnézést a kifejezésére szájba rágósan magyarázom el, azért, hogy azt mindenki megértse. Kezdetben egyébként nagyon sok támadást kaptam, és mondták, hogy az valószínűleg ez nem működik, mert ugye abban az időszakban ezt szokták meg. Tehát, hogy az emberek, főleg a horgászok hazudtak. Ezt nem tudom másképp mondani. Tehát az információ, amit átadtak, az szó szerint hamis volt. Erről is van egy rövid történetem. Erről is van egy rövid történetem. Rendkívül nagy tisztelettel beszélek minden alkalommal Katus Gyuláról, aki ugye Magyarország egyik meghatározó, legeredményesebb versenyhorgásza volt úszos kategóriában, 5-szörös magyar bajnok és világbajnok. És nekem megadott az a lehetőség, hogy a Bács-Kiskun megyei csapat tagjaként Katus Gyulával egy csapatban, akkor, ja most ez milyen ez a megyei versenynek a neve? Szakszövetségi csapat, országos bajnokság, OHCB volt. Régen OHCB volt, igen. Tehát vele egy csapatban horgászhattam, és 18 éves voltam, tehát ahogy felnőttkor bekerültem, azonnal bekerültem az eredményem alapján a Bács-Kiskun megyei csapatba, és együtt Szegeden készültünk fel az országos bajnokságra, amely egyben egyéni verseny és csapatverseny is volt. És akkor 19 megye plusz a főváros, tehát 20 csapat indult. És akkor ez egy óriási dzsembori volt, Magyarország legrangosabb versenye, mindenki erre készült. Szóval ott, ugye ha belekerültünk egy csapatba, akkor úgy gondoltam, hogy minden információt megosztunk egymással. És ez egy óriási pofon, és kimondom kerekperec, csalódás volt Gyuszi bácsi felé irányába, hogy amikor oda mentem hozzá az első edzésnap után, alig fogtam pádra a palat, mondom, Gyuszi, hát te vagy a csapat etalonja, hát te vagy az Isten, akire felnézünk, akitől nyilván információt várunk. Kérem, mondd el nekem, hogyan horgásszak, hogy a csapat, tehát nem én, hanem a csapat eredményes lehessen. Mit kell ahhoz csinálnom, hogy ezt tényleg mindannyiunk számára jó eredménnyel zárjuk. És akkor a Gyuszinak volt egy ilyen jellegzetes
kézmozdulata, egészen pontosan ezt a jobb kezével csinálta, ahol így dörzsölgette a nem létező szakállát, így az állát dörzsölgette, így karba tette a kezét, és így csinált. És hát figyelj, Gábor, mondd már ki, elmondom neked. Mondd már ki, de húzd az idegeimet. A lényeg, hát ma milyen nincsen, tehát megőrülök, tehát a lényeg, következőt csináld. Szétcsattan a fejem, mondd már ki. Be a horog, ki a hal. Mondom, mi van? De mondom, milyen csalival, milyen eresztéke, hogyan? Gábor, meg fogod ezt te oldani. Hát mondom, ilyen nincsen. Nem hazudott, de semmilyen információt csapattagként át nem adott. Ugye akkor az időszakban minden egyes apró trükk, minden egyes apró titok az olyan anyagiakban sok ezer forintban volt mérendő, amit ő nem volt hajlandó átadni. Tehát hiába voltunk egy csapatban, Kerekper ezt nem adta át. Mert ugye ő ezért megdolgozott, ő nyilván ezt kitapasztalta, és nem volt hajlandó ezt átadni. Én, mint aki megpofoztak, úgy jöttem előre a megbeszélésről, és akkor megfogadtam, hogyha én egyszer nagy horgász leszek, hogyha egyszer tőlem valaki megkérdezi, hogy hogyan kell eredményesen horgászni, akkor én arra mindig őszintén fogok válaszolni, és minden titkomat meg fogom vele osztani. Tehát ez jellemzi mind a mai napig a filmjeimet, ez jellemzi mind a mai napig a tevékenységemet, és ezzel tudtam egyébként robbanásszerű népszerűségre szert tenni. Hozzáteszem visszatérve röviden a versenyre, megint az élet milyen, a karma milyen. Én az első fordulóban egy Kisamúrnak köszönhetően Tímár Gábor mögött a szektoromban a második lettem. A második fordulóban akkor már nem voltam ilyen eredményes, de negyedik lettem. A dobogóra a 6 ponttal nem tudtam felkerülni, de az első 10-ben benne voltam az egyéni ranglistán, és a csapatunkból, a Bácsiskó megyei csapatból a legeredményesebb voltam. A Gyuszi azt csinált 2 10-est, oda mentem hozzá a végén, ez mondjuk egy kicsit szemét dolog volt, és akkor annyit mondtam, kezet fogtam vele, mondom, Gyuszi, köszönöm a segítségedet, amit mondtál. Alkalmaztam. Taktikát, trükköt, az működött. És akkor csak így elféltott a fejét, és elment. Nem kaptad meg azt a kritikát később más versenyzőktől, hogy akik esetleg átadtak neked információt, úgymond bizalmasnak, és te mondjuk azt utána ebből a habitusodból eredően közkincsét tetted, hogy nem orroltak meg rád más versenyzőtársak esetleg az miatt, hogy ők elmondtak neked valamit, amit te utána közkincsét tettél, és azt gondolta mindenki, hogy az a te ötleted volt, és az, aki meg ezt neked elmondta, az meg ezen esetleg túlfogott? Egyértelműen őszintén megint csak a kamerába belenézve, kimondom, hogy igen. Sőt, a későbbiek folyamán... Sőt, de most ezzel mit szépítsünk? Sőt, a későbbiek folyamán ez azért is volt problémás, mert ugye kialakultak és megalakultak a saját brandjeim, ugye a Haldorado, a Buy the Met Infeder, ami ugye hozzám köthető, és onnantól kezdve ezek a megszerzett ötletek, ezek később nagyon eredményes termékekben testesültek meg, amelyet ugye én pénzért tudtam tenni, tehát a megszerzett tudás, tapasztalat végül megtestesítik egy termékben, amit utána átadsz embereknek, sok ezer darabot eladsz belőle, az emberek tapsolnak, éreznek, örülnek, hogy ilyen terméket kaptak, amelyet szintén sok halat fognak. Ezért igen, ebből a csapaton belül többször volt konfliktus, mert ugye ezt nem mindenki tudta úgymond pénzét tenni, ezt a fajta tudást vagy tapasztalatot, sőt, ha belegondolunk, de azt tudod Magyarországon jelen pillanatban hány világbajnok van? Világbajnok? Egyéni vagy csak Egyéni, aki egyéni világbajnoki címmel rendelkezik. Hát Erdei Attila, Walter Tamás, Csillag Laci, Bakó Péter, a trónokosoknál van. A Barna Dián. Dia a nőknél. Hajdú Lívia. Hajdú Livi, 8-10, ha valaki érez. Tehát mondjuk 10. És akkor, hogyha Ambrus Tibi. Ambrus Tibi, várjál, Pap József. 10. Tehát már 10 föl sem voltunk, igen, de valószínűleg még van, akiről megfeledkeztünk, de legyen mondjuk 20. És akkor ebből azért, ha úgy elkezdesz számolgatni, végülis hány ember tud a horgászaton keresztül megélni? Jó, a legismertebbek igen, egyértelműen kötődnek a horgászathoz, és horgász vállalkozásuk van, de amikor ez a dolog elkezdődött, akkor igazából nem tudtak ebből sokan megélni, vagy nem tudták ezt fordítosítani, ezt a fajta tudást, és ezért is okozott problémát. De hogyha tovább megyünk mondjuk csapatvilágbajnoki célban, hogy szerintem legalább olyan értékes, vagy még gyakorlatilag értékesebb, mert ugye ott több embernek a munkája adódik össze, abból nem 10, hanem szerintem legalább 50. Nem túlzok? Világbajnoki cím
Nincsen, de majd egyszer összeszámolom már ezt is egyébként. Na, ez egy újabb feladat neked, Igen. de legyen 20 és 40 között, jó? Most abban biztos, hogy nem hibázunk, és ezeknek a csapatoknak a tagjai az esély döntő többségben nem ismertek. Igen. Nem függ össze, az biztos, hogy egy világbajnoki eredmény, vagy akár egy országos bajnoki címnek az eredménye sem függ össze az ismertséggel, ez biztos, hogy így van. Nagyon fontos, hiszen saját magamat degradálnám le, vagy köpném szembe, elnézést, hogy megint csak egy egyszerű, de durva szavakat használok, hogy azt mondanám, hogy a versenyzésnek nincs értéke. Hiszen azzal kezdtük a beszélgetést, hogy én annak köszönhetem, hogy idáig eljutottam, hogy aktívan versenyeztem. Tehát majdnem 40 évig toltam ezt az aktív versenyszerű horgászatot, de sem a megélhetéshez, sem az ismertséghez valójában nincs akkora köze, mint amekkorát tulajdonítunk neki. Hát legalábbis ma már. Én abban az időben, amikor még ezt te is kezdted, akkor szerintem ez nem volt igaz, hiszen nem volt ilyen közösségi média, mint ami ma már létezik. Ugye akkoriban az újságokból értesültünk csak ezekről, és én is ugye ikonként tekintettem azokra, akik ott voltak az országos bajnokságokon, vagy világbajnokságokon vettek részt. Ma már ez biztos, hogy nem így van. Tehát, hogyha szétnézünk így a közösségi médiába, tényleg csak az kell, hogy valaki elhatározza, hogy én mostantól akkor akarom magamat egy kicsit úgymond tolni, és akkor ennek van többféle formája, van, aki értelmes tartalommal, van, aki csak a hülyeséggel, de ismertségre lehet szert tenni, ez így van. Igen, akkor a kitűnésnek egyetlen egy módja volt, hogyha versenyszerű horgászatban eredményes voltál, akkor ismert horgász lettél. Nagy valószínűség szerint, legalábbis az átlagból, a tömegből kitűntél. De nem véletlenül szorongattam ezeket a filmeket, mert ugyanis a következő meghatározó mérföldkő az életemben, az pont egy úszós versenyen következett be, 1996-ban Szegeden, Matyérem, egy úszós versenyem, akkor az akkori, már volt végre egy horgász műsor, Kapás van, ez volt a címe. Igen. Ennek a producere, gyártója, szerkesztője, akit én minden napig rendkívül tisztelek és kedvelek, Kátai Róbert volt, és a műsornak a riportere ki volt? Emlékszel rá? A riportere nem emlékszem. Egy kopasz fazon, hajon, mint a kopasz. Zákonyi Boti? Talált. Így van, Zákonyi Botond. Szerintem mind a kettő már idősek, de élnek, mind a kettő aktív, és innen is üdvözlöm őket, ha esetleg megnézik ezt a műsort. Szóval ők jöttek oda hozzám a verseny felkészülési idejében, és megkérdezték tőlem, hogy hogyan fogok ezen a versenyen horgászni. És akkor ugyanolyan természetességgel, mint ahogy neked beszélek, 60-as pulzussal, elkezdtem arról mesélni, hogy a stratégiám rendkívül egyszerű, kezdem a horgászatot azzal, hogy a partszélén próbálok sneciket fogni, és miután megvan az első pár hal, bebiztosítottam magamat, akkor utána rakosbottal fogok majd horgászni, bízva abba, hogy az eretésemre beállnak a nagyobb testű keszekfélék, esetleg pontyok. Ha ez nem jönne össze, akkor még itt van a matchbot, amivel távolabb a bója környékén próbálom az oda elmenekült halakat megfogni. Ezek így összenéznek, egymásra néznek, és akkor a Botond szólalt meg azt, hogy te is arra gondolsz, mint amire én, mondja így a Robinak, pont ugyanarra. És mondom, osszátok már meg velem, hogy mire gondoltok. De azt mondja, ők végigmentek, itt jó néhány emberre készítettek interjút, de itt eddig senki ilyen értelmes módon nem tudta elmondani azt, hogy mire készül, vagy mit fog csinálni, mint te. Azt mondja, te egyébként ezt gyakoroltad? Hát mondom, mit gyakoroltam volna, most jöttetek ide hozzám. Tehát hát, kérdeztetek, én erre válaszoltam. Azt mondja, nagyon jól beszélsz, azt mondja, nagyon érthetően, nagyon ízesen, nagyon választékosan, nagyon tetszik, hogy beszélsz. Hát most is beleborzolok ebbe egyébként, hogy megdicsértek, tudod, nagyon jó esett nekem. És akkor azt mondja, hogy volna kedved készíteni egy filmet velünk? Mondom, micsodát? Milyen filmet? Egy horgászfilmet. Jövő héten találkozunk a budapesti stúdióba, és forgatunk fel egy horgászfilmet. Hát, mondom, miközben erről mesélek, hát... Ez melyik film volt? Mert ez szerintem nem. Hát ez a finom szerelékkel. Ja, úgy a stúdió. Azt hittem, hogy valami stúdiófelvétel. Hát a stúdió, hogyha valaki megnézi egyébként... Vannak benne ilyen szerelgetős dolgok. Így van, tehát ezek a VHS kazettán akkor megjelent régi filmek, egyébként jelen pillanatban elérhetők a Haldorádó Fishing TV YouTube csatornánkon. A horgászat története, valami ilyesmi lejátszási listába tettük bele. Tehát lényeg, hogy a leges-legelső videóim is elérhetők. Akkor még nem mertem belenézni a kamerába, akkor hogy forgattam a szememet, mint a kánya, hogy ne nézzek a kamerába, tudod, akkor még azért a kameralás csak meg volt, de meséltem arról, hogy hogyan álltok össze egy szereléket, elmentünk a Kiskarsi Sóstó partjára, rakosbottal, matchbottal, lengős picces bottal, igen. Horgáztam, bemutattam ezeknek a metodikáját, technikáját, és akkor kiadtuk ezt VHS kazettán. 1996-ban történt meg a felvétel, 96 őszén,
és 97. januárjában került kiadásra az első filmem, tehát hogy tetszik, majdnem 30 éve volt ez a dolog, és ahogy kiadtuk ezeket a filmeket, ilyen robbanásszerű népszerűség növekedés következett be, emellett ugye én folyamatosan publikáltam a Magyar Horgász újságban, majd később ugye a Sikeres Sporthorgász újságban mentem át, hát nyilván onnantól kezdve, amikor Szalai Ferivel a viszonyunk megromlott, onnantól kezdve egy út volt a Sikeres Sporthorgász újság, és elkezdődött ez a filmes karrierem, és innentől kezdődött ez a robbanás, de ugye azt, hogy most ismert vagy, azt, hogy most filmeket gyártasz, abból még nem tudsz megélni, és akkor 1997. december 1-én jött az újabb lehetőség, amikor megnyitottuk a Haldorádó horgászboltot. Haldorádó horgászbolt, de még mielőtt a Haldorádó horgászboltba kanyarodnánk, egy kicsit így a magyar horgászhoz visszakanyarodva, ugye én az első írásos emléket rólad 1991-ből találtam, amikor a rekordlistára elmeséled a sztorit, egy jászkeszeggel pózoltál, és be fogom ide tenni a fotót, tehát már előre elmondom a hallgatóknak, hogy nagyon büszke vagyok rá. Hogy nehogy valaki megszólja azt, hogy a mérleggel van lefotózva a hal, mert abban az időben ez egy elfogadott dolog volt. Így van. Viszont azt is hozzá kell tennem, és majd utána elmondhatod a sztorit ezzel a hallal, hogy utána pedig a következő egy írás rólad az volt, hogy egy horgászversenyen a Döme Gábor fogott egy 5 vagy 6 kilós pontyot, amit visszaengedett. És erről utána külön írtak rólad egy cikket is, hogy tehát ki ez az ember, aki a halat visszaengedte a versenyen, és szerintem mert utána találtam egyre több írás rólad, szerintem akkor került érte a magyar horgászhoz. De meséld el ezt a jászkeszeges dolgot. Na ez a szép jászkeszeg, amit láttatok most itt a bejátszásban, ez a fölrúgatott hal, akkor egy teljesen elfogadott, normális trend volt, akkor minden nagyponty, minden amúr, minden csuka, minden hal vagy a mérlegre fölragasztva, vagy pedig egy pányvában a kopoltyú felül lemeze alatt átfűzve, föl volt lógatva. Később erről leszoktak egyébként, a békés halakat már elkezdték normális módon tartani, de a harcsát azt még mindig fellógatva mutatták be, mert ugye ez volt az elfogadott trend. Azért, ha belegondolunk, hogy ebbe is szerencsére milyen drasztikus fejlődés következett be pozitív irányban, tehát erről jó beszélni. Szóval az a szép hal, amit láttatok, egyébként 1991-ben az év legnagyobb jászkeszege díjat is elvitte, és később boldogan büszkén mutogattam a horgász barátaimnak, többek között ugye te, vagy a mi közös ismerősünknek, Zsinszki Tamásnak, mondom, látod, milyen szép jászkeszeget fogtam, ránéz a képre, ez egy nagyon szép domolykó. Ez a picsába, hát mondom, hát szakértők megvizsgálták, hát a Magyar Horgász újságban külön az év legnagyobb jászkeszege lett, aztán nem látod, ez egy domolykó. Megnéztük a képet, én akkor még soha nem fogtam domolykót, ezt a Dunán fogtam, úsztatva a késő ősszel, és ez egy domolykó. Igen, de attól függetlenül szép hal is, hát azért figyelnek oda most már a magyar horgászban, meg ezért is lett egyébként a rekordist is letisztázva, mert rengeteg olyan abszolút országos rekord volt, ami nem is az volt, ami. De hát ugye ez is hozzátartozik. Ebből a csúcs, ha jól emlékszem, egy 6 kg 40 dekás domolykó volt, ami egy kis amúr volt. Yeah. Tehát kiderült, hogy nincs ekkora domolykó Magyarországon. 93, amit említettél, az a megjelent cikk, az arról szólt, hogy szintén egy horgászverseny, a pécsi horgász tavon, a Herman Otto Horgász Egyesület szervezésében, szintén 19 megye plusz a főváros, egy országos verseny került megrendezésre, ahol 8 órás volt a versenyidő, és ez a 8 órás versenyidő alatt mindenki csónakkal oda ment a tavon, ahova akart, horgászhattál csónakból, horgászhattál partról, mi partról horgáztunk, és ott sikerült fognom egy 8 kg 70 dekás, tehát nem 5 kilós, egy 8 kg 70 dekás tőpontyot a verseny utolsó pillanatában, és ezeket a halakat abban az időszakban a horgászversenyeken egyébként egy műanyag zacskóba kellett belegyűjteni a halat, tehát ott nem volt a mélegelés után visszaengedés, ott minden halat adtak egy műanyag zsákot vagy zacskót, abba kellett belehelyezni, a mélegelő pontra vissza kellett vinni, és akkor ott a mélegelő ponton szépen megmérték. Hát így tettünk mi is, de hát az én halam nem fért bele a zacskóba, mert azon túl nyúlt, és akkor a haltartó hálóba volt, de ügyeltem rá, hogy végig nedves közegbe legyen, visszavittük a mélegelő pontra, és akkor nem is fogott senki ekkora pontyot, elvitte a legnagyobb halcímet, meg egyébként később ennek a gyönyörű halnak köszönhetően csapatunk az a második helyen végzett. Egyébként volt mellette barkács, meg célbadobás, meg minden, ez a legnagyobb, ez egy összetett verseny volt, 2 napos verseny volt, meg elméleti tudású, tehát 4 fordulóból állt, de a legnagyobb súlyjal egyértelműen a horgászat döntött,
és akkor ott a nemes halak, nem tudom, ilyen dupla-tripla sokszor szorzót kaptak, és akkor így egy ilyen bonyolult számítási rendszeren keresztül, még egyszer mondom, a csapatunk a második lett, de egy a lényeg, lemérlegelték a halat, 8 kg 70 deka, fogtunk mellé még itt 3 vagy 4 kg keszeget, a csapattársak, a többek is ott jöttek, mert 4-en voltunk, lemérlegeltük az összhal mennyiségünket, összeadásra került, és akkor ennek köszönhettük a jó eredményünket, de most jön a csattanó, ugye, akik lemérték halat, akkor mondták, hogy akarod a halat? Mert ugye erre meg lehetett pucolni, ott volt erre biztosított hely, és akkor lehet ott hazavinni. Hát mondom, mire ezzel hazaérjünk, meg a nyűg, meg minden, tehát mondom, állópikulát, nem. Mondom, nem akar megpucolni, semmi gond, mi van, ne pucoljuk. Ott a mérlegelők boljon fenték már a fogukat, meg szó szerint a kéliket, hogy majd ezt a szép pontyot nem fogják pucolni. Hát mondom, tudjátok mit, az én halamat, az én pontyomat ti megpucoljátok? Itt viszik ezt. És akkor mondom, lehetne még egy fotót csinálni róla? Persze. És akkor de jöttek utánam, kés a kezükben, érted? Jöttek utánam, és akkor mondom, itt a víz szélén szeretném csinálni, de mondom, itt olyan seki a víz, egy kicsit beljebb mennék, hogy mondom, hogy kicsit távolabb is le lehessen fotózni. Vigyázz, mert ott már iszapos. Mondom, tudom, jó a fotó, jó. Elengedtem a halat. Ezek rohantak utánam. Mondom, most vagy leszúrnak engem, vagy a halat akarják elkapni. És mit csináltál, gyerek? Hát te normális vagy, tehát érted így, de ilyen durva szavakkal. Te hülye vagy, hát elengedte azt a nagy pontyot. Ez így történt. És miközben jövök ki a vízből, egy ember tapsol. Egyetlen egy ember tapsol. Tudod, néznek késre a kezükben, a mérlegelők, ki ez a hülye, aki ezt megtapsolja? Csépányi Lóránt volt egyébként az úriember, az akkori Hokév elnök vezérigazgatója. Nagyon sokan nem is tudják, hogy Magyarországon aktív horgászcikk gyártás volt. Horgászbotokat, horgászorsókat készítettek Magyarországon, illetve világhírű volt az úszógyártásunk. Tehát úszóban Magyarország európai szinten nagy hatalom volt, és szinte Európa minden részére továbbított az úszókat. Hozzáteszem, most egyébként vannak híres úszógyártóink, akik szintén az exportból és Európa vagy világ minden részére küldött úszók gyártásából tudnak megélni, és a vállalkozásokat fejleszteni. Szóval ez a verseny ez így zárult. Csépányi Lóránt úr odajött hozzám, aki ennek a cégnek az elnök vezérigazgatója volt, és azt mondta, hogy ő még ilyet nem látott, hogy ekkora alatt valaki visszaengedett volna. Szépből gratulálok önnek, ön garantáltan fair play díjat fog kapni, remélem a csapatunk is jó eredményt fog elérni, az meg be is teljesített, és mivel ugye akkor még a Magyar Horgász Újság és a Hokév kéz a kézben járt, ő mondta, hogy beszéljek a főszerkesztővel, Töltes a Szalai Ferivel, és ezt meg fogjuk írni az újságba, illetve volna kedve önnek ezt publikálni később, vagy a későbbek folyamán ezekről írni. És akkor ugye így indult az én újságírói tevékenységem, és akkor ugye hát ez indította el az ismertségemet, de hát az ismertségnek a mérföldköve ez a filmes dolog volt, és így alakult ez a történet. Említetted ugye ezeket a VHS kazettákat, ugye én is igazából ezen keresztül ismertelek meg, mert én is megvettem az első ilyen horgászatot, és nekem azért tetszett, mert pont a Tisza-tavon volt egy keszeges epizódod, és ha hiszed, ha nem ész, centiről belőttem azt a helyet, ahol te horgáztál. Igen, a Mozellának a praxetetőanyag az úgy meg is maradt bennem, hogy addig átkeverve. És én is kimentem oda, és ott így is horgáztam egyszer azon a helyen, ahol te is fogtad azt a sok dévérkeszeget, és valóban nagyon, szerintem még egyébként mind a mai napig megállja a helyét az, ami ott elhangzott. Egy dolgot kivéve, amit egyébként említettél is a féderezéssel kapcsolatban, hogy a parttal párhuzamosan kell elhelyezni a botot, ez már azóta megdőlt, és én is agygérzést kapok, amikor úgy ülnek le, mert sokkal nagyobb helyet elfoglalnak a parton, de nyilván, hogy minden fejlődik. Ugye akkor kanyarodjunk rá a Haldorádóra, mondtad, hogy a kazetták után a következő nagy mozzanat az volt, amikor magát a Haldorádót megalapítottátok. Pintér Zoli, ő versenyzőtársad volt, vagy gyerekkori barátod? Mind a kettő. Mind a kettő. Tehát versenyeztünk is együtt, illetve mi nagyon jó barátok vagyunk mind a mai napig. Azt gondolom, hogy kettő embert nagyon nehéz az életedben megválasztani. Az egyik az üzlettársad, a másik pedig a feleséged. Én azon szerencsés emberek egyike vagyok, akit elsőként kiválasztottam, azzal vagyok mind a mai napig. Nem tudom, melyiket a nehezebb kiválasztani, tehát a feleséget vagy az üzlettársat. Tehát bármilyen hihetetlen, mind a mai napig együtt eredményesen irányítjuk, vezetjük, 50-50%-os arányban vagyunk tulajdonosok a cégben, és ugyanilyen szerencsés vagyok a feleségemmel is, de majd a magánéletről beszélünk később. Szóval 97. december 1-én elindítottuk a Haldorádó horgászboltot,
Egyébként Zoli volt az, aki pont ugye ezt szorgalmazta, nekem nem volt pénzem erre, neki se. Friss sem végezte egyébként a főiskoláját. Igen. Hát annyit tudtunk összegyűjteni, hogy nagyon nagy spórolás árán nekem, sem titok, volt 1 millió forintom. De azt nem gondoltam, hogy erre fogom fordítani. Én a versenyzésre meg késztem az új rakósbotomat, meg egyébben erre akartam fordítani. És az Zolinak annak pedig végképp nem volt egy fillére se, és hogy egyenlőek legyen a felarányok, ugye 1 millió forintot kellett betenni ahhoz, hogy a vállalkozást el tudjuk indítani, és árut tudjunk venni. És az Zoli az édesapjától kért kölcsön, és mondta, hogy viszont ő vissza fogja ezt adni. Az édesapja mind a mai napig emleget, hogy mekkora hülye voltam, hogy ezt kölcsön adtam, nem pedig mondjuk részeseként ennek a vállalkozásnak, mert az Zoli valóban kitermelte, szorgalmas, ügyes gyerek volt, és utána édesapjának ezt a pénzt visszaadta. Szóval megdolgozott érte. Közösen indítottuk ezt a vállalkozást, amely ugye lépésről lépésre haladt, mind a ketten fiatalok, elszántak, energikusak vagyunk mind a mai napig, és szépen lassan nőtt a vállalkozás, és ugye hát tulajdonképpen maga a horgászi kereskedés biztosította az anyagi fedezetét ennek a őrült menetnek, ha úgy tetszik. Nyilván először nem, tehát nagyon nem látszott, hogy ebből is meg lehet élni, de hát annyira akartuk, annyira szerettük volna, annyira a horgászat az életünk része volt, hogy nem tudtunk másokat elképzelni. Mind a ketten fölmondtunk az akkori munkahelyünkön, és akkor 100%-ban erre koncentráltunk. A Haldorádó név, ez honnan jött? Ez még nem... Nagyon sokáig izlelgettük, és ugye akkor nekünk Dél-Amerika, ez egy vágyott, egy elérhetetlen, misztikus, kultuszú terület volt, és ugye, ha belegondolsz, ott van ugye a Dorado, az Eldorado, és akkor ugye sok ilyen filmet, meg mesefilmet néztünk, ugye Eldorado, egyébként a Dorado az aranyak jelent. Arany, igen, arany, van egy hal is ilyen. Így van, és akkor van egyébként egy Golden Dorado is, ezeket majd mindig kipipáltam, megfogtam az évtizedek alatt. Szóval ez a Dorado, ez az arany, és akkor az Eldorado, az álmok, a vágyak ne további, ahol minden van, ahol ugye a horgászat kiteljesedhet, és akkor ez úgy megtetszett nekünk, és akkor ne Eldorado legyen, hanem Haldorado. És az is egy érdekes, hogy a logónk, ugye most nincs rajtam semmi, ami Haldorado. Beteszem majd ide a logót. Jó, tehát a logónk is egyébként egy szombrérós hal. Tehát jól kivehető a farka, kivehető a teste, amelynek a fején egy nagy szombréró van. Egy ilyen non-figuratív. Egyébként ugye addig, amíg nem lesz egy vállalkozás híres, addig azt mondják, hogy milyen béna elcseszett logó, most meg mindenki alatt kérdez, hogy mit takar ez a logó. Amúgy egy cégnek a neve én szerintem nagyon sokat ér. Tehát ez a Haldorádó, ez szerintem amúgy egy nagyon találó név lett, és nem tudom, láttad-e a McDonald'snak a történetéről azt a filmet, amit forgattak. Abban is benne volt, hogy magát a McDonald's márkát azt nem az eredetileg egy testvérpár hozta létre, ők találták ki ezt a gyors étterem dolgot, őket hívták McDonald'nek, és volt egy vállalkozó, aki becsatlakozott ebbe a bizniszbe, és a vége az lett, hogy így kiforgatta őket, bevették a buliba, és akkor kiforgatta a tulajdonosokat, és a legvégén, amikor már eladni ki voltak kénytelenek a vállalkozásukat, akkor benne a mosdóban, amikor aláírták a szerződést, akkor odament és mondta, hogy tulajdonképpen én nem a vállalkozásotokat vettem meg. A neveteket. Mert hogy ez, hogy McDonald's, ez kurva jól hangzik. Egyébként a Haldorádó is jól hangzik, és majd foglak majd arról kérdezni egyébként, hogy indultatok onnan, ahonnan, és most ez hol tart ez a vállalkozás, de ne szaladjunk ennyire előre. Tehát így a névváltozás, vagy a névválasztás, akkor ez így megvan. Igen. Ez mi volt ez a Haldorádó mellett? Szerintem sokan nem tudják, akik már most kezdtek el benneteket követni, hogy ez tulajdonképpen egy horgászbolt volt. Így van. Kiskolason volt egy Halas Hotel nevű szálloda, és annak az alaksorában béreltünk egy 50 négyzetméter alapterületű, valamikor kocsmaként üzemelő helyiséget. Hát az mókás volt, hogy mindaddig, amíg ott voltunk, nem volt olyan hét, kezdetben nagyon sűrű naponta, hogy valaki bejött volna, kinyitotta az ajtót, és amikor már láttuk a kinézetén, oda ment a pulthoz, és mondta, mert a régi pultot meghagytuk, csak felújítottuk, azt mondja, kérek egy felest, vagy kérek egy pálinkát. Ez mindennapos volt, és mondtuk, hogy nem tudunk adni pálinkát, mert ez egy horgászbolt. Most ne szórakozzatok már velem. Nem igaz, hogy nincs a pult alatt egy pálinka, a horgászok nem isznak. Hát mondom, kiegészítésként még jó lett volna, de ezzel minden nap, vagy minden héten találkoztunk, képzeld el. De volt egy sokkal meredekebb sztori az indulásotokkor, az első vevőt ne szólod el. Fú, hát igen. Mert akkor gondoltam egyébként, hogy a marketing mennyire fontos,
és ugye akkor még nem volt e-mail küldés lehetőség, a tévéhirdetés nem működött, vagy elérhetetlenül drága volt, működött, de számukra elérhetetlenül drága volt. Én nagyon jobb voltam a Horgász Egyesületünk elnökével, és földobtam neki, hogy mondom, mit gondol arról, hogy küldenénk a tagoknak, úgyis általában az értesítő, tehát mondjuk az, hogy telepítés lesz, vagy valami fontos esemény, taggyűlés, ilyesmi, ezt általában ugye írásban, levélben küldték ki a tagoknak. És akkor mondta is az egyesületünk elnök, hogy ő is lesz a közgyűlés hamarosan, azt mondja, akkor semmi gond, beleteszünk egy papírt, a közgyűlési értesítő mellé fontos ezt hangsúlyozni, hogy megnyílt egy újabb bolt Kiskolason, hozzáteszem, mi voltunk az 5. horgászbolt Kiskolason. Igen, tehát 4 horgászbolt már volt előtte, mi voltunk az 5. horgászbolt Kiskolason, értesítjük a tagokat, hogy egy örömhír, hogy a Kiskolason, így van, de röviden erről szólt a történet. És kapaszkodj bele, ugye az első vevő, amit a filmben is meséltem, bejön, vevő, nyílik az ajtó, 8-kor nyitottunk december 1-én, ottan reszkető kezekkel, lábakkal vártuk az első vevőt, 8:05 nyílik az ajtó, jön az első vevő, és oda jön, előveszi ezt a kis papírt, ami ugye ez az örömhír van. Honnan tudták meg a címemet? Hát mondom, mi nem tudjuk az ön címét, hiszen ezt a Horgász Egyesülettől kapta, ezt a levelet, és hát nyilván az értesítő az azzal együtt ment ki. Ez a személyiségjogainak a megsértése, ő nem kért ilyen értesítést, ő föl fog minket jelenteni, ezt a boltot hamarosan be fogják zárni. 8:10, 15 perckor egymást ölegettük, ott a sírtunk, tehát hogy még meg se nyílt a vállalkozásunk, már vége van. Szóval ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy azok, és ez az élet további részére, az elhatározásunkra, az eltökéltségünkre, hogy milyen hatása van, azok, akik az kezdeti sikertelenségtől eltántorodnak, akik ezektől megrettennek, akik megijednek, azok valójában nem alkalmasak arra a tevékenységre. Tehát mi úgy voltunk vele, hogyha ezt túléljük, mert akkor azért nagyon nagy sok, akkor bármit. Természetesen nem jelentett föl minket, nem lett ebből semmi, de ez egy olyan pofon volt, ami megint csak arra ösztönzött minket, hogy próbáljuk jobban csinálni a tevékenységünket, és még kevesebb hibával. Mi lett egyébként a úriemberrel? Soha többet nem volt a boltban, vagy pedig törzsvevőtök lett? Kapaszkodj meg, többször jött utána vásárolni a boltba, és mindig mosolygott ő is egyébként. Hát ezt ugye túléltük, a dolog további érdekessége, hogy az úriember távozott a boltból, szinte adta az ajtót, a kilincset egy másik beérkező, valóban már vásárlásra kész vevőnek, és az meg némi túlzással ölegetett, csókolgatott minket, hogy de jó, hogy megnyitottatok, de jó, hogy van egy újabb horgászbolt. Szóval utána mindenki örömmel fogadta el. Emlékszel, mi volt az első termék, amit eladtál, vagy eladtatok? Nem. Ami megmaradt bennem, ami minden napig elevenen él bennem, az az, hogy volt egy vevőnk, talán nem az első nap, de az első héten, aki 50 000 forint értékben vásárolt nálunk. Azért az most a piaci értéket tekintve 500 000 forintnak minimum megfelel. Nem akartam elhinni, 2 darab botot vitt, orsót vitt, egy kazal, etetőanyagot, csalit, stb. Jó minőségű dolgokat vásárolt, és 50 000 forintot hagyott ott. Akkor döbbenten néztük, hogy ez van embereknek ennyi pénzük a horgászatra? És igen, van. Tehát ugye megtanultuk azt, hogy ez egy hobbi. Tehát igazából ennek nincs felső limitje, erre csak annyit költesz, amennyi van. És időközben ugye egy kitérőt téve, hadd meséljek egy érdekes dolgot, mind a mai napig szembesülünk ilyennel, hogy bejön valaki, vásárol botot, ósót, nagyértékű terméket a boltunkban, már nem rakunk rá címkét, árcímkét, direkt, vonalkódos rendszerre tudjuk, meg hát a vevő is tudja, hogy mennyit vásárolja, tehát nincs itt zsárba macska, viszont a vevő kér, hogy helyezzünk rá egy árcímkét. Mondom, először nem értettem, mondom, miért? Hát mondom, azt, hogy ez az órsó, egy sima órsó volt, mit tudom én, 58 000 forint volt. Az van a kérésem, hogy rakjunk rá egy 5800 forintos címkét. Folytatást tudod? Azt mondja, amikor hazamegyek, ne haragudjon, én ezt nem vihetem haza úgy, hogy ez 58 000 forint volt, a feleségem engem megöl. Tehát amikor megkérdezi, hogy mennyibe került ez az órsó, itt van rajta a címke, meg fogom mutatni 5800 forint. Nagyon kellemetlen erről beszélni a továbbiakban oly módon, hogy én ezt hozzátettem ennek az úriembernek, akkor először megértem ezt a szituációt, hogy mondom, ne felejts el azt, hogy amikor hazamegy, és esetleg a felesége boldogan mutatja be a táskáját, a kis ritiküljét, amit 2300 forintért vásárolt, akkor gondoljon az ön órsós sztoriára. És akkor mondja, hogy abszolút megértem, de higgy el, nem akarok konfliktusforrást, nem akarok feszültséget, nem akarok vitatkozni a feleségemmel. De tudod, ezek a kapcsolatok már nem 100%-ban őszinték. Igen.
Hogyan mondjam ezt másként? Tehát amikor már el kell dugnod azt, hogy miközben mondta az ember, ez és dugi pénzemből van, én dolgoztam meg érte, amiről nyilván a feleségem nem tud. Szóval én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nekem a feleségem előtt erről nem kell titkolóznom, hogyha horgászóst akartam venni, akkor azt vettem meg. És azért meg is tetted ezt, mert emlékszem, olvastam ezt is valahol rólad, hogy az első fizetésed, most megint visszaugrunk az időbe, amikor megkaptad valami 2000 forint körül fizetéseket, kiment, ugye akkoriban nagyon sokan jártak ki Gorenje hűtőszekrényért, meg banánért ugye Ausztriába, és te is felültél egy ilyen turista buszra, ilyen bevásárló buszra, csak te nem Gorenje hűtőszekrényért mentél ki, hanem ez pontosan így történt. Ugye említettem, hogy a kiskolasi Ikarus gépgyárban kezdtem el, amit ugye időközben már rég bezártak, dolgozni, és az első fizetés az kereken 2000 forint volt, akkor mindenki ugye Bécsbe járt ki, ilyen bevásárló utakra, és akkor, ahogy mondod, vagy a Gorenje hűtőszekrényt, vagy valamilyen tévét, vagy DVD-re játszott, vagy nagy értékű elektronikai eszközt hozott be. A busznak az hajába 2 lábba próbálták betömködni, de hát nyilván megoldották, hazahozták, amit vásároltak, és akkor tudom jó, hogy fölültem a buszra, amit én vásároltam, és nem tudom megmutatni, egy kis szatyorkába belefért. Horgokat vásároltam, kamaszán horgokat vásároltam, mert jó minőségű horog a versenyszerű horgászatban ugye nagyon fontos volt, akkor néhány úszót vásároltam, olyan apró cikkeket, amelyeket Magyarországon nem lehetett beszerezni, és ez belefért egy szatyorkába, 2000 forint, az kopra el volt költve. És akkor felszállok a buszra, és akkor aki mellettem ült, az egy idősebb úriember, és azt mondja, hogy te nem vásároltál semmit? Hát nem tudtam, hogy elmondjam el. Hát mondom, de azt mondom, hol van? Hát mondom, ebben a szatyorkába. Mit, ékszert vásároltál? Vagy hogy mit? És akkor bemutattam neki, hogy horgok, úszók, ilyesmi. Azt a szánalmas képet, így lefittyent a szája. Ez hülye. Ez komplet hülye. Tehát erre elköltött. Tehát vehettél volna egy hűtőt, vagy vehettél volna egy tévét, vagy valami. No, tudom, de nekem el volt szükségem. Hát ez hülye. Tehát ennyi. Érdekes ez így a horgászokról, és lehet, hogy így a nagy horgászoknak ez egy ismérve, mert Bob Nuttdal készítettem egyszer egy ilyen beszélgetést még a horgász újságba, és ő is mesélte, hogy az első fizetését, amikor megkapta, és már horgász versenyző volt, akkor ő azt fogta, átment a kontinensre, tehát átjött Európába, már Franciaországba, és ott vette meg az első rakós botját, ami elvitte neki a havi fizetését. Tehát ő is ezt csinálta, hogy az első havi fizetésével átment Franciaországba, vette egy rakós botot, seggire is vett neki. Mert erre volt szüksége, de utána látjuk azért, hogy az öregből mi lett még minden a mai napig aktív horgász. Akkor itt a Haldorádóra, akkor visszakanyarodva megint ugye elindult a horgászbolt. Mi volt a következő lépés? Mert nem csak horgászbolt, hanem később nagykerként is tevékenykedtetek. Az Zoli ötlete volt, üzlettársam Pintér Zoltán ötlete volt, hogy látva azt, hogy mennyi forgalmat lehet realizálni a boltban, meg mennyi időt kell ezzel foglalkozni, úgy érezte, hogy van még szabad kapacitása, van még szabad ideje arra, hogy egy ilyen sleptúrás nagykereskedelmi tevékenységet elindítsunk. Ez azt jelenti, hogy volt egy autó, ami föl volt pakolva a horgászeszközökkel, és akkor nem úgy volt, mint most, hogy e-mailben leadod a megrendelésedet egy platformon, vagy egy webfelületen, ahol kiválasztod a termékeket, és akkor a futásszolgálat kihozza, hanem akkor a horgászboltosok azt tudták, mit akarnak árulni. Tehát nem voltak képbe, és tulajdonképpen az impulzus alapján döntöttek, hogy akarják azt a terméket árulni, vagy sem. Nyilván akkor is voltak meghatározó brandek, márkák már, abban az időszakban a Dalma Silstar volt a meghatározó, és jöttek feltörekvő márkák, mint például a Spró, meg a Mozella. És akkor mi ezeknek a cégeknek lettük egyébként a terítői, és vittük a boltokba. Pontosabban hát először Zoli, utána ugye ezt fellátva csináltuk, de egyértelműen ennek a tevékenységnek úgymond a vezetője, az igazgatója, az Pintér Zoli volt, és akkor ez ugye egyfajta volumenű növekedést eredményezett, mert ugye mi már nem egy bolt számára vásároltunk kizárólag árut, hanem már 3 megyét jártunk, több mint 50 boltba szállítottunk rendszeresen. Ez a tevékenység majdnem 10 évig folytatódott, amíg ugye úgy nem döntöttük, hogy ez már nem rentábilis, tehát itt nincs értelme elindítani az autót, meg hát akkor elindultak már ugye a modern, előbb említett felületek, tehát weben keresztül lehetett rendelést leadni, ugye akkor időközben bejöttek a nagy cégeknek a direkt értékesítői, akik ugye szintén ügynökökön keresztül végigjárták a boltokat, mind a mai napig, hogy így történik az értékesítés, felmérték az igényeket, de egy laptoppal, meg egy katalógussal kezükben, és akkor te kiválasztod, persze a katalógus ott maradt, még ugye tölthetnél rajta, leadod a megrendelésedet, majd megkapod a termékedet. Ugye most már a boltok kiszolgálása manapság így történik. És hogy tudjuk pótolni a kiesett nagykereskedelmi tevékenységet,
akkor jött a Haldorado termék, mint brand, mint márka. 2008-ban indult a Haldorado termékeknek a forgalmazása, és egy érdekes dolog, hogy indult. Ugye én akkor már ismert horgász, ismert versenyhorgász voltam, és mindenki a titkos receptemet akarta. Tehát nem hitték el azt, hogy, mert én abban az időszakban Mosella által támogatott teszthorgász voltam, nem hitték el, hogy csak a Mosella eredetőanyagokat használom. Biztos, hogy van valami plusz, van valami trükk, van valami olyan dolog, amit még nem hoztam nyilvánosságra. És hogy szeretnének egy olyan eredetőanyagot, ami csak tőlem származik. Ezt többször bejöttek a boltba, és megfogalmazták, hogy keverjek én. Hát csináltam előtt, és egyébként összekevertem a háttérben a két Mosella eredetőanyagot, és hol adtam, és itt a titkos eredetőanyag. Tehát ennyi volt, de azért azt is tudni kell, hogy mielőtt gyári eredetőanyagokkal kezdtem el én horgászni, ebbe te is egyébként szerintem hasonló vagy, tehát nem voltak gyári eredetőanyagok. Ahhoz, hogyha azt akartuk, hogy eredményesek legyünk a versenyző horgászatban is, vagy akár a hétköznapi horgászatban, ahhoz nekünk kellett eredetőanyagot csinálni. Miből csináltuk eredetőanyagot? Legegyszerűbb alapanyagok. Zsemlemorzsa, kekszőlemény, olajos magvak. Lehetett kapni a takarmányboltban mogyorót, lehetett kapni kendert, ezeket megpörköltük. Akkor természetesen kellett valami szemes termény hozzá, kukorica, brúza, ezeket ugye mind mi pörköltük olyan méretűre, vagy olyan mértékűre, ami nekünk megfelelő volt, akkor ha már kaptunk csokis kekszet, hát az valami isteni csoda volt, és ezeket tulajdonképpen miután megfelelő állagúra és illatúra pörköltük, utána ledaráltuk, és ezeknek az arányainak a változtatásával a legegyszerűbb etetőanyagokkal horgáztunk. Ezeket ugye pudingporokkal ízesítettük. Vaníliás cukor. Vagy vaníliás cukorral. Karamell. Tehát tulajdonképpen ugye én azért is vagyok képben az etetőanyaggyártással, vagy a csali gyártással, mert én ennek az alapjával tökéletesen tisztában vagyok, tehát ugye etetőanyag, tehát nekem nincs saját etetőanyaggyárom, sőt, semmilyen terméket nem gyártok, mind a mai napig, amely Haldorado néven kerül forgalomba, én alvállalkozókkal gyártatok. De a recept a tiéd? Minden alkalommal a recept az úgy kerül kialakításra, hogy én hozom a konkrét ötletet, vagy adom meg egyértelműen azt, hogy milyen termékek kerülnek bele, de vagy alapanyagok, de attól válik tökéletessé, hogy a gyártó is a saját szakmai a saját tapasztalatát hozzátéve közösen összegyúrjuk. Tehát én azt szeretem, azokat a gyártókkal tudok hosszú távon és eredményesen együtt dolgozni, akik szintén hozzátesznek. Van, mikor nincs mit hozzátenni, de ugye értelemszerűen ez csapatjáték. Minél többen adjuk össze a tudásunkat, lásd csapatvilágbajnoki cím, annál jobban tudunk érvényesülni, és annál jobb eredményt tudunk elérni. A Haldorado etetőanyagokkal indult ugye az egész történet, 4 féle volt. Így van. Peletes, fekete, a pontypiros, sárga ponty és az amurlamúr. Amurlamúr, igen. Ezeken a neveken, annak idején emlékszem, mikor megjelent a ördögűző is volt. Hát az később lett, ugye? Később. Igen. Tehát olyan neveket tudták kitalálni, hogy hajmeresztő, és akkor mindenki csak röhögött, meg sokszor egyébként gúnyolták is, például az amurlamúr is. Később a kék fúzió, ugye? Kék fúzió, hasonló, igen. És amikor így ezek így szóba kerültek, és így jó kiröhögte magát mindenki, akkor én azt mondtam, hogy mondom, srácok, mondom, egy dolgot ne felejtsetek el. Mondom, beszéljetek róla. Itt a lényeg. Tehát, hogy mondom, ezek a nevek, mondom, lehet, hogy egy hülye név, vagy vicces név, de mondom, basszus, ez megragad az ember fejével, ez az amurlamúr. Szerintem bármilyen amúros etetőanyagot dobna valaki piacra, az biztos, hogy amurlamúrnak fogja mondani. Mind a mai nap. Ez maradt a köztudatban. Igen, nyilván azok, akik most kezdik a horgászatot, már nem akkora nagy túlvágy számukra, nem akkora nagy durranás, de azok, akik tehát régebb óta horgásznak, tehát amiket most felsoroltál neveket, garantáltan tudják. Aki ezt nem tudja, az nem horgász. Miért jöttek ezek a nevek, ugye, vagy honnan jött? Tehát ugye akkor is tudtam, hogy most ráírjuk azt, hogy amúr horgászatára kifejlesztett, hogy hát ki a szart érdekel ezért? Tehát amikor elolvassa, akkor úgy csapja hátra a fejét, hogy mi van? Amúr, te hülye vagy? De azonnal belégetődött a fejébe, a szemébe, és hát ezt ki kell próbálnom. Tehát nyilván a marketing nagyon fontos. Tehát akkor már éreztem, tudtam. Én a marketinget soha nem tanultam. Én ezt ösztönösen kitapasztaltam, és alkalmaztam. Hát ez nem jelent az, hogy minden ötletembe jött, sőt, hát nagyon sokat bakiztunk mi is, vagy nagyon sok olyan rossz döntést, hibát hoztunk, vagy végeztünk, vagy hajtottunk végre, már hogyan mondjam, aminek az eredménye közel sem volt mérhető, vagy egyszerűen vakvágányra került. Tehát... Egyébként tényleg ez így érdekelne, hogy hány sikerre, hány kudarc jut? Mert ugye azt tudjuk hogy a villanykörtét, amikor föltalálták, 1000 sikertelen kísérlet után volt egy, és megkérdezték Edisont, hogy most ez akkor, és mondta, hogy
nem voltak haszontalanok azok a kísérletek se, amik nem sikerültek, hiszen megtudtuk 1000 módját annak, hogy hogyan nem lehet villanykörtét előállítani. De nálatok ez hogy működik? Tehát, hogy így nagyjából hány sikertelen kudarc ötlet után jött egy, ami nagyot durrant? Nagyon jó a kérdés. Nézek inspiráló videókat. Tehát nyilván mindenkinek inspirálódni kell, eleve ötletgyűjtés, vagy pedig a mentális állapotod magasabb szinten való felhúzása érdekében. Legutóbb, ami szembe jött velem videó, az a Dysonnak a jelenleg világon legnépszerűbb elektromos, vezeték nélküli porszívójáról szólt. És képzeld el, hogy a pontos számot nem tudom, de az biztos, hogy 5200 felett van, tehát 5200-től több prototípusa készült a most sokak által ismert, még egyszer mondom, piacvezető, világviszonylatban legismertebb elektromos porszívóval kapcsolatban. Tehát még egyszer mondom, több mint 5200. Most tudni kell, hogy a tulajdonos, aki jelen pillanatban is a cég tulajdonosa, ő egyben az első számú fejlesztő mérnöke is a termékeiknek. Ha tisztában vagy valamilyen szinten a Dyson termékekkel, nincs 10 000 féle termékük, kevés, de nagyon kiforrott, nagyon professzionális, végletekig kispécizett termékekről van szó, amely tényleg azt tudja, amit ígérnek. Nekünk is egyébként több Dyson termékünk van a háztartásban, a feleségem, a lányom nagyon-nagyon szeretik. Nem akarom ezt hosszasan ragozni, ő volt talán a világcsúcs tartó, ezt ilyen inspiráló videókban mondják, aki a legvégsőkig kitartott, mert gondolj bele, hogy elkészül 1000 prototípus. 1000. Tehát az is már óriási szám, meg óriási pénz, és azt mondják, hogy ha nem tudjuk elkészíteni 1000-ből, akkor hagyjuk abba. Tehát ebből a termékből nem lesz semmi. Ő nem adta föl 2000-nél, nem adta föl 3000-nél, nem adta föl 4000-nél, nem adta föl 5000-nél, és 5262-nél, most nem tudom pontos számot, azt mondta, hogy ez az. Itt van, végre megvan a tökéletes termék. Most tudni kell, hogy egy 9 milliárd dollár árbevételű cégről van szó, a világ minden országában ott van. És azt mondta, hogy itt van az a termék, amire nektek szükségetek van. Kinek lett igaza? Ő volt a legkitartóbb, és addig csinálta ezt, amíg a végső tökéletes termékek meg nem alkotta. Konkrét kérdésre konkrét válasz. Úgy gondolom, hogy a termékfejlesztésünknek, vagy a termékpalettánknak 10-20% az vakvágány. És ez még egy jó arány. Tehát olyan nincs, hogy mondjuk akár egy adott szortimenten belül. Nekünk a legnépszerűbb, legnagyobb darabszámban adott termékcsaládunk az a Tornado. A Tornádónak ugye több különböző, van metód, van wafter, van pop-up, van mindenféle változata, tehát egy nagyon kiforrott, széles termékpaletta, de az nincs, hogy minden íz azonos módon teljesítsen. Nincs az, hogy minden termékben azonos mennyiséget adunk el. És most a legnépszerűbb termékről beszélek. Tehát, vagy maradjunk mondjuk a Legend családnál, ahol ugye a Legend ananász, az édes ananász, a legendás, amely a föld, minden földrészen fogtam egyébként pontyot, ezért is kapta később a Legend nevet. Flow oldódó lebegő édes ananász néven futott, és amikor ezt mi áttettük, és nem változtattuk rajta semmit, megfuttuk a terméket, áttettük egy díszes, dizájnos, az adott kor igénynek megfelelő nemzetközi porondon is helyét megálló csomagolásba, onnantól kezdve az emberek azt mondták, hogy ez nem ugyanaz. Hát én tudom, hogy ugyanaz, de nem ugyanaz. Tehát mennyire fontos ezek mind tanulságok, amelyeket a saját tapasztalatodon keresztül tudsz lemérni, hogy egy csomagolás elegendő volt ahhoz, hogy az emberek hitüket veszítsék, egy csomagolás változtatás elegendő volt ahhoz, hogy a hitüket veszítsék egy addig top egy piacvezető, a haladuráló palettán is meghatározott termék eladásában. Hát igen, erről a Pepsi-Cola, Coca-Cola nagyon sokat tudna mesélni, mert ők egyébként talán pont a Pepsi volt, akinek volt ez a nagy kékség szlogenje annak idején is, hogy ezzel megváltoztatták, és hát nem annyira jött be, aztán utána visszatértek, de aztán megint előhozták a projektet. Mondtál egyébként a Dysonnal kapcsolatban egy nagyon érdekes dolgot, amit szögetődött a fejembe, amikor azt mondtad, hogy elkészítette ő is azt, amire az ő vevőinek szüksége volt, hogy létrejött az, amire ti vágytatok. És én azt gondolom, hogy nálad az a nagy erő a Haldorádóban, meg a termékeidben, hogy te általában úgy dolgozol, ahogy én látom, hogy nem egy problémára keresed a megoldást, hanem azt mondod, hogy rávilágítok egy problémára, ne adj Isten, ha nincs probléma, akkor úgymond generálok én egy problémát, amire már te tudod a megoldást, hiszen már eleve rákészültél is. Emiatt én szerintem mindenki elé tudsz kerülni a piacon. Ezt mondom azért, mert amikor én most csak egy nagyon egyszerű dologról beszélek, ízek.
hogy mikor milyen divatízek vannak, mangó, kiwi, ananász, stb. Általában ti vagytok azok, akik ezt az évnek az úgynevezett divat aromáját, vagy divat ízét előhozzátok, és utána szokott jönni a többi gyártó. Ez jól látom, vagy pedig? Hát ez mind dicsérő egyébként, amit mondasz, és teljes mértékben így van. Tehát ebben a műsorban beszélhetünk arról is, amit egyébként, ha mondjuk a saját csatornámon mondanék el, akkor azt mondanák az emberek, hogy ó, persze, tehát saját magadat dicséred. Nézzük tényszerűen a dolgot. Minden évben az első magyarországi cég, akinek megjelenik a profi termékbemutató filmje, az melyik? Az ti vagytok ezt. A Haldorado. És biztosra veszem, hogy a premier alatt az első nézők, azok a konkurenseim, akik inspirálódnak ebből, és ugye mi a január első 1-2-3 hetében ezt mi leszoktuk adni ezt a videót, és figyeld meg a konkurenseket, akik ilyen március-április környékén felébrednek, és hirtelen lesz nekik most mondjuk egy konkrét dolgot, mondjuk harcsapelettjük. Eszük ágában sem volt ilyet csinálni, de lesz nekik harcsapelettjük. Vagy mondjuk a meghatározó ízünk egyik a juharbanán, amely a boilis termékek között megjelenik, hirtelen lesz vagy juhar, vagy banán, vagy együtt a kettő, vagy banánjuhar. Szóval én ezzel nem akarom degradálni a konkurenseket, de mennyivel nehezebb kitalálni egy új terméket, mint azt lemásolni. Ez nem jelenti azt, hogy mi nem másolunk. Tehát, hogyha teljesen őszinte akarok lenni, nehogy azt gondolja bárki, hogy minden termék az ekte tőlem származik. Nem, mi is másolunk. Tehát nyilvánvaló én is figyelem a trendeket. Mert ugye egy nagyon fontos dolog, hogy honnan lehet ennyi új terméket évről évre kitalálni, az profi módon megvalósítani, és végül forgalomba hozni. És nem utolsó sorban ezt még el is adni. Szóval itt az első legfontosabb az ötlet, hogy honnan inspirálódik az ember. Majd fogunk erről is később beszélni, én nagyon sokat utazom. Tehát én totál képbe vagyok az európai horgásztrendekkel, teljes mértékben látom, hogy Németországban, Hollandiában, Lengyelországban, Csehországban, Szlovákiában, csak így kapkodok, Spanyolországban, mik a menő módszerek, kik a meghatározó etetőanyag, csali gyártók, milyen irányba halad a horgászatnak a metodikája, struktúrája, stb. De tovább megyek, nem csak az európai horgásztrendekkel vagyok teljes mértékben képbe, hanem világviszonylatban. Én ugye sokat vagyok tengeren túlon is, nagyon sokat járok amerikai boltokba, bárhol vagyok, mindenhol, most sokat járok most Kínába, kínai boltokat monitorozom. Mindig egy horgászból. Mindig, és nekem elég az, hogy meglátok egy törött horgászodot, most nagyon sarkos, mit mondok. Már azt tovább tudom gondolni, és végig tudom azt gondolni, hogy hogyan lehetne ezt beilleszteni a saját termékpalettánkra. Most, amikor végignéztem a 2025 évi Haldorado új termék bemutató filmünket, aki abban figyelmes, az 7 különböző országból származó terméknek az ötletét, és a végül megvalósult végtermékét láthatja a filmünkbe. 7. És ez csak most, 2025-ben. Tehát most csak egy egyszerű dolgot ragadok ki, USA Carb. Ez az etetőanyag. Látom most a kiállításon, igen. Ez egy tök egyszerű dolog, de és akkor utána, amikor megjelentettük az appehelyen feldúsított etetőanyagunkat, akkor ott a kommentek alatt ott volt, 40 éve ezt használom, nekem is ilyen van. Hát de miért nem hallottunk erről, emberek? Tehát miért nem hozott még hivatalosan Magyarországon forgalomba olyan terméket, ahol miről tudjuk garantáltan, hogy nagy mennyiségben tartalmaz appelhet. Ami egyébként az USA-ban, ugye, ha jól emlékszem, a nélkülözhetetlen alapanyag, igen. És hogy nagyon nem jutnak máshoz hozzá. Igen, mert ott nyilván a szükségszerűségből használják, mert nincsenek, a legtöbb boltban nincs pontyos eredetőanyag, tehát bármennyire is sok ponty van az Amerikai Egyesült Államokban, bármennyire is horgászik mondjuk 100, 200, 300 ezer ember pontyra, az még mindig annyira kevés, hogy a boltok nem tesznek be pontyos eredetőanyagot a boltjaikba. Boili csali, vagy különböző csalogatóanyag már van, aromacsali, az van már a Best Pro Shopban, ugye a legnagyobb amerikai horgászbolt hálózatban, ugye ők megvették a Cabela's-t, és már nincs Cabela's, vagy ha még csak talán... Én azt ismertem még a Cabela's-t. Nekem is az volt a kedvencem, és ez két nagy konkurens volt, a Cabela's, meg a Best Pro Shop, és akkor hát nyert az erősebbik. A Best Pro Shop volt, mint később idő az erősebb, és akkor megvette a Cabela's-t is. Na, egyszerűen 100 legtöbb boltban nincs etetőanyag, nincs pontyos kaja, ezért a horgászok ezt maguk oldják meg. Mert ugye Amerikában a horgászat az egyenlő a csónakos pergető horgászattal. Tehát, hogyha a parton ülsz, hiába vagy neked 5-10 millió forint értékű felszerelésed, sátor, meg bármid, akkor az a homeless kategória. Tehát nagyon érdekes, hogy mennyire lenéznek. Többször volt, amikor parton horgáztunk, kijöttek, hogy mi a probléma. Nem értettem a kérdést. Nincs semmi probléma. Hol a csónak? Hát azon autóval jöttünk ide, és akkor tudod, realizálódott a horgászban a
segítő szándékon érkező horgászban, ezek bevándorló csóringerek. Tehát ezek nyilván azért horgásznak a partról, azért horgásznak ilyen módszerrel, mert ezek kaját akarnak fogni maguknak, hogy ne halljanak éhen. És akkor tudod, ezt úgy kezdted volna magyarázni, hogy de nem, akkor hagyjuk. Mert ugye nyilván Amerikában a menőhorgász, az csónakból horgászik, és nagyon fontos, hogy letetted itt a csónakodat, akkor neked, ugye 200-250 lóerős motor minimum kell, neked szélsebességgel át kell robognod a tónak a túloldalára. Értelemszerűen a tónak a túloldalán tette a csónakját, annak át kell robogni ide, mert ez így menő, és akkor ezek így középutára is esznek. Szembe doválni. Igen, tehát ez így menő, így egymásra szembe robognak, fejüket szétfújt a szél, de ez egy rohadt menő, elégettek sok liter üzemanyagot, dobálnak itt, és akkor fognak boldogan ilyen ekkora fekete sügereket, és rohadt boldogok. Délbe kimennek a helyi kocsmába, jó, isznak, esznek, nap eltelt, hazamennek, és akkor boldogan végighorgázták a napot 3 ekkora fekete sügérre. És amikor még mutatjuk a fotókat az ekkora fenéken lévő pontyokról, ezt úgy mondja, hogy hát szép, de button free, tehát fenéken táplálják. Hát az Dögevőnek. Az a szemét, az a szemét kategória, aki erre horgászk az is. No, ez egy hosszú kör volt. Szóval tisztában vagyok azzal, hogy a világon merre halad a horgászat, nagyon sok ötletet tudok begyűjteni, nagyon megvan az a képességem, hogy, és ezt nem nagy képűségből mondom, mert tényszerűen közlöm, hogy ránézek valamire, azt tovább tudom gondolni, és végig tudom gondolni azt, hogy hogyan lehet beilleszteni a magyar horgász kultúrába, illetve hogyan lehet akár abból egy trendet, vagy egy új módszert teremteni. Ezt akartam pont kérdezni egyébként, hogy iszonyat sok cikkelem megfordult már a Haldorádónak, gondolom, az életébe, hogy mi volt az az 1-2-3 olyan dolog, ami azt mondott, hogy egy igazi nagy ilyen atomvillanás volt így a horgászatban, ami ti vezettetek be, vagy a hozzátok köthető? Hát amiket felsoroltál, etetanyagok, ugye mind a mai napi legendások, ha úgy tetszik, akkor már a korábban említett legend peletek, ugye, amelyek most már legend néven, vagy legend, mindegy, legyünk magyarosak, legend néven mennek tovább, akkor ugye azok az ízek, a dél-afrikai pontyhorgászatból hoztam nagyon sok dolgot, az ördögűz az például onnan jön. Ugye ez nem más, itt fokhagyma, és mi a másik aroma, ami kapcsolódik, így van. Fokhagyma mandula. Na, 2 éven belül mindenkinek lett az alapválasztékában fokhagyma mandula. Tök egyszerű dolog, de mégsem akart ezt alkalmazni. Akkor ugye évekig meghatározó íz, aroma volt az eper. Most ilyen tök egyszerű dolgokról beszélünk. Mindenkinek eper és méz, ez a 2 alapsali volt a választékában. Mi voltunk az első ismert, tehát fontos, hogy nem a legelsők, de az első ismert cég, aki az ananászra helyezte a fő hangsúlyt. Ugye az édes ananász, az előbb említett íz, ugye sokáig ment. Akkor utána megint csak egy új íz, ami robbanásszerű változást hozott, a mangó. Tehát amiért ugye az emberek oda voltak. Utána minden cégnek lett mangó. Újfent önmagam ismétlem, nem mi találtuk ezt ki, és nem biztos, hogy mi voltunk a legelsők, de a legismertebbek, akire hallgattak. Egy további érdekes dolog, amely alapjaiban formálja át a horgászatot. Az elmúlt évben elmondtam egy érdekes adatot, amely a 2024 évi Haldorádó új terméket bemutató filmben, amely a következőképpen hangzott. Megvan a fordulat éve. Mindig vannak olyan dolgok, amelyekre úgy azt mondod, hogy hát ez hülyeség. Konkrét dolgokat említek, eljött a fordulat éve 2008-ban, amikor az emberek döntő többsége már több digitális sajtót fogyasztott, mint nyomtatott sajtót. Nem tudtuk azt elképzelni, hogy egyszer valóban kizárólag digitális tartalmakat fogyasztunk. Nem tudtuk azt elképzelni, hogy nem veszünk a kezünkbe újságot. Bekövetkezett. Igen. Akkor a másik érdekes dolog, amikor kimondták azt, hogy már több elektromos autót adnak el világviszonylatban, mint belső égésű motorra ellátott autót. Ez hülyeség. Bekövetkezett. Sőt, egyre nagyobb száma fognak eladni. És akkor még hosszasan sorolhatnám ezeket a fordulópontokat, amelyekre utólag visszanézve azt mondja az ember akkor, hogy hülyeség, valójában mégsem volt hülyeség, megvalósult. Tavaly a következőt mondtam, már több mikropeletet adunk el, dobozolj, zacskó, stb. Kész, ready, mindegy milyen formátumban, mint klasszikus, hagyományos, poros etetőanyagot. Most, ha megnézed, nincs Magyarországon olyan cég, aki etetőanyagisteli gyártással foglalkozik, akinek a palettáján ne lenne különböző mikropelet. Tudni kell, hogy nekünk az első mikropeletünk Micrometod Feed néven került forgalomba 10 évvel ezelőtt. 10. De hát akkor még az csak egy ilyen adalék volt. Most jelen pillanatban, megint megnéztem a számokat, minden évben lefelezzük az eladott etetőanyag mennyiségünket. Lefelezzük. Ezzel szemben a mikropeletek mixéből, mindegy, hogy milyen változatban, minimum duplázzuk az eladott mennyiséget. Amikor teljesen elkezdtünk horgászni, ez a régi filmeken nagyon jól nyomon követhető, akkor tulajdonképpen a horgászat az arról szólt, hogy egy 2 dézsa,
Az egyik díj az arra szolgált, hogy vizet tároljon, vagy pedig a későbbiek folyamán ugye a kettével tetőanyag könnyebb átforgatását, bekeverését segítette. Minimum egy dézsa, de minimum egy vödör eredetőanyagot bekevertünk. Régen, amikor horgászkiállítások voltak, az emberek azok úgy néztek ki, mint a málhás szamár, tehát ilyen 20 kilós zsákokkal, a kezük megnyúlva, már a földig lenyújtózkodva, mentek kifelé a kiállításról, és vitték az eredetőanyagot. Most elmész egy horgászkiállításra, értékesítesz, maximum úgy néznek az emberek, mint amikor én Bécsből hazamentem az első, egy kis szatyorral. Ebben van egy maximum egy mikropellet mix, van mellette egy kis csalika, és ennyi elegendő ahhoz, hogy a komplet napot megold, és akár több 100 kilogramm súlyú halat fogj. Ezt 5 évvel, 10 évvel ezelőtt valakinek ezt mondtam volna, akkor te komplet hülye vagy. De tovább megyek, hogy még kicsit borzoljam a kedélyeket, én azt is tudom, mi lesz 5 év múlva, vagy mi lesz 5 éven belül. Tehát én nekem megvan az a képességem, ez megint... De nem árulod el. Tudom, és azért tudom, mi lesz, mert meg tudom valósítani. Sőt, már ezek meg vannak valósítva, de nem dobjuk be, mert azzal kivégezzük meg a meglévő termékpalettánkat. Tudod, ezek nagyon meredek dolgok, és a nézőközönség egy része, aki esetleg nem szimpatizál velem, mert nyilván olyan is megnéz ezt a filmet, azt mondja, tudtam, hogy ez egy nagy kép. Tehát ezt eddig is éreztem, csak itt jön az, hogy nem mindegy, hogy valaki nagyképű, vagy magabiztos. Tehát hányszor bekövetkezett az, amit kimondtam így, mint ahogy mondtam, hogy mit akarok eljönni a versenyszerű horgászatban. Kimondtam, hogy mit szeretnék az életemben elérni. Ezeket mind kimondom, ez lehetetlen. És akkor bekövetkezett, azt is. Kimondta és megcsinálta és tudta. Én látom azt, hogy milyen irányban változik a horgászat metodikája, struktúrája Magyarországon. A horgász eredetőanyaggyártókat egyetlen egy módszer tudja megmenteni, hogy ne kelljen 2 éven belül bezárni a boltjukat. Tudod, melyik az a módszer? A pergetés. Nem. Nem. Még egyszer mondom, megfölteszem a kérdést. A horgász eredetőanyaggyártó cégeket, tehát akik eredetőanyagot gyártanak, melyik módszer tudja őket megmenteni, hogy legyen még mit gyártani? Pontyozás akkor. Nem. Az sem. Nem. Akkor feladom. Busa. Busa. A busa horgászata. Igen, mert abból aztán van bőven. Szerencsére van bőven, a természetes vízi halászat be lett tiltva. Ugye ez a húshorgászokat maximálisan kiszolgálja, mert kötelező elvinni, mert ugye azért a horgászatnak 2 irányzata van. Egy, amit ugye mi egyértelműen preferálunk, propagálunk, amely arról szól, hogy a halakkal kíméletes módon bánj, ugye azt nyilván enged vissza, ezáltal lesz ugye a törzsállomány erősebb, és így lesznek nagyobb halaid. Ez 5 éven belül bekövetkezett. Ugye nem véletlen az, hogy nekünk is a termékpalettának egy nagyon határozott és hangsúlyos része az a nagypontyhorgászatra alapul. De azért fejlesztettük most fel egy ilyen szintre, mert most vannak a tavaink azon az állapoton, azon a szinten, amikor tulajdonképpen egy bármilyen egyeslik tavon is foghatsz 20 kg feletti pontyot. Mert a halvédelem beérett. Az a szisztematikus munka, amelyet mi a médián keresztül, amelyet a halgazdálkodók a szabályokon keresztül rá erőszakoltak, sokszor nem tudom ezt másképp mondani a tagságra, annak a munkának a gyümölcse beérett nagyméretű halakban. Tehát innentől kezdve van értelme a bolyos pontyhorgászattal, a szelektív nagypontyhorgászattal bárhol foglalkozni. De ennek most jött az időszerűsége. Olvasom ezeket, meg te is látod ezeket főleg a Mohoszt támadó kommenteket, ugye, hogy Mohosz mondjon le, nem csinál semmit. Ha nem ez a Mohosz lenne, de elmondom az engem utálóknak is, az engem szeretőknek is, ha nem ez a szövetség lenne, akkor a magyar horgászat nem ezen a szinten lenne. Mivel ugye mondtam, hogy tökéletesen képbe vagyok azzal, hogy mik az európai trendek, tökéletesen képbe vagyok azzal is, hogy milyen szervezeti struktúrában és milyen irányítás alatt zajlik a horgászat legtöbb országban. Totális a káosz. Totális. Tehát lehet nekem mondani, hogy oké, Németországban 40 euróból megold az éves engedélyt, de nem az engedélyára dönti el azt, hogy hogyan horgászhatsz. A német horgászok annyira bugyuta balga balfaszok, nem tudom másképp mondani, hogy engedték azt, hogy a sötét zöldek rájuk erőltessék azt, hogy a kifogott halat ott azonnal le kell bunkózni. Miért következhetett ez be? Mert a németek egyszerűen ugyanúgy, mint az angolok a Brexit során nem hitték el azt, hogy ezt valaki rájuk fogja tudni erőltetni. Mert ugye ők úgy vannak vele, hogy amíg az én környezetemben jól érzem magamat, addig, amíg ugye a migráns, ugye ez is egy népszerű téma, nem veszélyezteti a lakásomat, a mindennap életemet, addig nekem nincsen semmi bajom a migránsokkal, nekem addig nincsen semmi bajom a zöldekkel, maradjunk csak a horgászatnál. És nem hitte el senki azt, hogy egy ilyen szélsőséges csoport, amit a zöldek képviseltek, rá tudta erőltetni a horgászatra azt, hogy az állatkínzás, rá tudta erőltetni azt, hogy olyan szabályokat kell alkalmazni, amikor kimentünk. Brandenburgba szembesültem először egyébként ezzel egy horgászversenyen, egy csatornán megrendezett horgászversenyen, hogy ott ül a horgász, fogja a gyönyörű bodorkákat, vörös szárnyú keszegeket,
leánykoncélokat, jászkeszegeket, és a kifogása után ott van mellette egy halbunkó, kivétel nélkül mindegyiket fejbe kell vágni, és mellette volt egy dézsa, és abba kell helyezni. Hát mondom, ha ezt Magyarországon ráerőszakolnák az emberekre, akkor itt olyan néplázadás lenne, hogy a MOSZ-t azt tényleg lenyakoznák az összes vezetőivel együtt. És hozzáteszem, ez így van rendjén. Ezt nem szabad, ilyen baromságot nem szabad hagynunk, hogy ránk erőltessenek, mert ez nem észszerű. A németek, ezek balgák voltak, úgyse fogják ezt bevezetni, aztán megszívták, rájuk erőltették. Tehát ilyet nem lehet engedni, és ezekben az országokban ugye nyilvánvaló, hogy nem csak a horgászati szabályok agyamentek, hanem az a szervezeti struktúra, amely mondjuk egy versenyzést kiszolgál. Tehát a legtöbb országban nincsenek olyan szintű magyar bajnokságok, mint amelyeket ugye zönében te is rendezel, nincs ilyen kiszolgáló bázis mögöttük, és most a csattanó, hogyha még a versenyzés során eredményes is voltál, ha a versenyzés során eljutottál arra a szintre, hogy végre mondjuk az adott hazádnak a nemzeti válogatottjába belekerültél, akkor szabad odajárulni a kasszához, és a saját zsebedből kifizetni. Amikor mi beszélünk arról nemzetközi viszonylatban csehekkel, szlovákokkal, nem menjünk messzire, lengyelekkel, a versenyszerű horgászatról, hogy a szövetség mennyit ad, akkor ránk néznek, és azt mondják, hogy hát maximum jó esetben a nevezési díjat fizetik ki. Minden járulékos költséget, amely mi tudjuk több százezer fejenként, vagy akár milliós nagyságrend is lehet, azt saját zsebből kell kifizetni. Magyarországon miért lett ilyen népszerű versenyszerű horgászat? Azért, mert az, aki eljut arra szintre, hogy a hazáját nemzeti szinten is képviselhesse, tulajdonképpen a sege ki van nyalva fényesre, mindent a MOHOZ áll. Erről nagyon kevesen beszélnek. Vagy az, hogy a vizek ilyen rendezettek, az, hogy a vizeink ilyen mennyiségű halat tarthatnak meg, az, hogy a szabályok ennyire szigorúak, ez igenis annak köszönhető, hogy a Magyarországos Horgász Szövetség nyilván egy diktatórikus szervezet időnként, de ebben nem szabad demokráciát engedni. Tehát csak fejlődni úgy lehet, hogy meghatározzuk az irányokat, meghatározzuk a szabályokat, és azt kötelező jelleggel be kell tartani mindenkinek. És lám, ennek megvan az eredménye. Ez biztos, hogy így van, mert magyarországi világbajnokságokra, amit itthon rendezünk, arra nagyon szívesen jönnek a külföldiek. Mindig sokkal több a nevező, hogyha magyarországi szervezés van. Beszélgetek én is nyilván versenyzőkkel, akik pont azt mondják, hogy ennek az az oka, hogy tudják, hogy ha ide kell jönni, akkor itt van mire horgászni. Ami nekünk probléma idézőjelben, tehát kicsit vicces, hogy néha tényleg azt a vízterületet keresik, ahol nem lehet sok halat fogni, mert a világbajnokságokon zömébe kevés halra kell horgásznunk. De pont Csipivel, ugye kollégáddal, munkatársaddal beszélgettünk erről, most a metód kapcsán, hogy hova tegyünk olyan versenyeket, ami egy kicsit technikásabb, és mondta Sipi, hogy hát basszus nem lehet hova tenni, mert mindenütt annyi a ponty, hogy most sokan támadnak engem is ez miatt, hogy olyan vizeken van, ami nem elsősorban pontycentrikus, vagy ez sem igaz, mert az összes középdöntőbe szerintem pontyozni kell, majd hiába szeretnénk azt, hogy ne pontyozzanak, akkor is pontyozni fognak a versenyzők, és fogni is fognak pontyot, mert olyan szintű a telepítés, olyan szintű a pontyállomány a hazai vizekben, hogy az parádés. De visszatérve egyébként meg a busára, abból a szempontból is igazad lehet, hogy én nagyon félek attól, hogy ilyen utolsó pillanatban vagyunk, amikor olyan szinten be fog rubbanni ez a busa probléma, hiszen a táplálékot eszi el a ivadékok elől ez a hal, hogy telepítés nélkül, ha nem telepít a szövetség, akkor nagyon más nem lesz a vizeinkben. Ezt te meg tudod erősíteni, vagy te nem látod ennyire borulátóan ezt a helyzetet? Hát tudom, Szívási Szilárd ezt teljesen másként mondaná. Nem, abszolút nem látom borulátónak a helyzetet, ugyanis a jelenlegi állapot teljesen mesterséges. Tehát hiába beszélünk a Dunáról, a Balatonról, a Tiszatóról, kedvenc vadvizeimről hadd meséljek, ezek nem vadvizek. Tehát durva, amit mondok, a Vadvízi Kalandok című sorozatomban meghatározó epizódokat jelentenek ezek a vizek, de ezek nagyon messze vannak a vadvizektől. A vadvizek azok Szibériában, Dél-Amerikában, Észak-Amerikában kezdődnek. Azok az érintetlen folyók, azok az érintetlen tavak, amik úgy, ahogy Jóisten megadta, úgy vannak mind a mai napig. Nincs regátak, nincs szabályozás, nincs haltelepítés, nincs szelekció, nincs semmi. Ahogy a Jóisten megadta, az úgy van mind a mai napig. Ausztrália. Tehát ezt hosszasan sorolhatnám, de ezek ugye a korábban már említett Vadvízi Kalandok című filmsorozatomban valóban nyomon követhetők. Az, hogy Magyarországon ilyen a halfauna, még egyszer mondom, ez mesterségesen előállított és aktuális helyzet. Totál nem értek azzal például egyet, hogy mondjuk a Tiszatavon az ezüstkárászt, amit megfogsz, azt maradéktalanul el kell vinni. Ugye ettől az évtől a Magyarországos Horgászszövetség lett a vízkezelő, nem tudom, hogy történik ebben változás, de az nonsens, hogy a román sporthorgászok
és a sporthorgász szót itt időzőjelbe teszem, de igazából semmi rosszat nem tesznek, mert csak kihasználják a szabályt, oda mennek, és addig horgásznak ezüstkárászra, amíg a kocsiba nem fér több. Tehát a csomagtartó, és saját szemmel látom, azt hittem, ez nonsens, a csomagtartó színültig van téve ezüstkárásszal. Érted? Kira alatti ezüstkárász nem nagyon fogsz. És akkor ehhez a halőrök asszisztálnak, mert mit tehetnek? Hát ez a szabály. Tehát, és akkor megkérdeztem ott a hallgazdálkodókat, meg az elmúlt évben ugye még a vízkezelőt, hogy hova vezet ez? Azt mondja, ez nem az ő agyszüleményük, hanem ők ugye végrehajtják azt, amit alapvetően ugye országos szinten a természetes vizek kezelése során végre kell hajtani, és mondom, oké, tételezzük fel az összes, még egyszer mondom, az összes ezüstkárász így csettintése ki lenne véve a Tiszatóból. Akkor mi maradna benne? Hát akkor lehetőség, meg élettér nyílna a vörösszárnyú kereszténynek, a bodorkának, stb., meg a újfajn több lenne a csuka. Nem. Én ezt innen garantáltan mondom, hogy ez nem hoz változást. Tehát ha így kivennék az összes ezüstkárázt, nem lenne a következő évtől, vagy a következő 5 éven belül lényegesen több őshonos halunk. Egyszerűen a klíma megváltozott, a körülmények megváltoztak, és az összes hal egy túlélő. És baromi egyszerű az evolúció, mi marad a vízben? Aki erősebb. Ilyen egyszerű. Tehát lehet ezt erőszakkal formálni egy darabig, de most jelen pillanatban a Duna halfaunája és a következőképpen változik, ami meghatározó. Ponty. Irgalmatlan mennyiségű ponty van benne, soha nem volt benne ennyi nagy ponty. Könnyedén tudsz, hogyha kitartó vagy, ha jó helyen horgászol, 20 kg feletti pontyot fogni. Mutattam a filmjeimben. Tehát tudsz fogni. Tehát ez évek kezdett, ez elképzelhetetlen lett volna. Miért van benne 20 kg feletti ponty? Mert nincs halászat. Barom egyszer az oka. Hát ugye a nagy falkak kaptak bele elsőként a hálókba, és azokat vették ki elsőként. Tehát ugye ezért tudtak megnőni a pontyok. A következőben nagyon sok van, a busa. Tehát a Dunában is. A következő, ami rendkívül felerősödött, a harcsa és a süllő állománya. De az a kérdés, hogy az utóbbi 2 ragadozó mit fog enni, mert ezzel szemben viszont drasztikusan csökkent a keszegállomány. És ez minek köszönhető? A kormoránnak. Ugye nyilván a busát nem fogja elhordani a kormorán, mert nem fér be a szájába. Mit tud megenni? A keszegféléket tudja megenni. Tehát, hogyha mi, és ugye szerencsére több helyen látjuk ennek a nyomát, erőszakkal, ha nem írtják a kormoránt, amit éjszakon védenek, akkor tulajdonképpen kizabálja a ragadozó halainknak, meg hát nyilván a horgászoknak a táplálékbázisát. Tehát itt totál mesterséges minden már. Én a busát nem bírem ekkora problémának, mert igazából az előbb említett meghatározó pontyok már nem feltétlenül a plankton zabálják. A természetes vízű szaporulatok nem meghatározó. Tehát persze, hogyha ideálisak a körülmények, most ehhez azt kellett tudod, hogy a vízállás, amikor kellően magas, akkor minden árteret, minden mellékágat megnyissunk. Ezek most le vannak zárva. Ahhoz extrém magas vízállás kell, hát én járom a Dunát, látom, extrém magas vízállás esetén adódik meg a lehetőség, hogy a lezárt mellékágakon átbukva a víz, és oda behatolva a hal le tudjon ívni. Egyébként ott, ahol őshonos ez a hal, ugye Kínában, te jártál azért már nem egyszer, nem kétszer Ázsiába, azokban a vizekben, ahol természetes módon van jelen a busa, ott milyen más halfauna van rajta kívül? Nagyon változatos. Ugyanúgy megvan a keszeg. Ott sem nyírta ki Ez totál baromság. Ez teljes egészében eltúlzott. Meg egy nagyon egyszerű egyébként, ott, ahol túlszaporodik a busa, ott, ahol nem lesz neki táplálék, a többi fog vele történni. Biztosatlanul elpusztul. Hát ilyen egyszerű. Hát tök egyszerű a képlet. Tehát nem tud túlszaporodni, mert csak annyit tud benne lenni, amennyit a víz természetes táplálékbázisa el tud tartani. Pont, nincs tovább. Ugyanezt fog történni a Dunán, meg bármelyik olyan körös holtákban, vagy bármelyik Tisza holtákban, vagy főmegyerben, ahol túlságosan sok van belőle. Mert a megfogott busák ezekben a vizekben nagyon jó kondícióban vannak. Ez egyértelműen azt jelzi, hogy van kellő mennyiségű tápláléka. A nagy testnek még több táplálék kell. Az nem fog rendelkezésre állni, ezek eltűnnek a vízből. Szóval Kínában is, és ami nagyon érdekes, Kínában nem tudnak ekkorára nőni. Nincsenek ekkora busák. Tehát sok helyen horgáztam már Kínában, meg fogok is, az átlag busa méret az ilyen 5 és 10 kg között van, és ha fognak ilyen 20 kilósat, az már csodaszámba megy. Hát akkor nálunk ez parádi, ez iszonyatos méretben látom néha a busákat. Ők tisztában vannak a magyar viszonyokkal, és az én egyik ismerősöm, aki majd éppen jön hozzám, akivel sokat horgáztok Kínában, mondta, hogy vigyem el egy ilyen vízre, mert ez az álma vágya, hogy fogjon egy ilyen 50 kilós busát. Hát Kínában ez szinte lehetetlen. Érdekes dolog. Hát biztos, hogy a kommentekben ki fog ezzel kapcsolatban, ezzel a busázással kapcsolatban, akkor majd itt egy komoly vita. Tiszteletbe tartjuk az emberek véleményét. A te véleményed, így van. Így van. Szilárddal is ugye beszélgettünk így a busázásról, ő egy kicsit borulátóbb e tekintetbe. Meglátjuk majd, tényleg én is azt mondom, én
mindig, amikor látom, utaltál itt a zöldekre is, és hát sokszor szoktam olvasni én is olyan megnyilvánulásokat, amiben nagyon bírálnak valakit, és beszélgettem egy sráccal a Mohozba, aki ilyen hallgazdálkodással foglalkozik, és ő mindig azt mondta, hogy igen, az a baj, hogy akik nagyon természetvédelmi oldalról közelítik meg a dolgot, ők csak egy irányból látják, de egy hallgazdálkodási szakemberre egy kicsit ő neki fentről kell ezt nézni, mert ha én valamibe belenyúlok, lehet, hogy a természetnek jót teszek, de egyébként 3-4 más ágazatnál olyan súlyos problémát okozok, ami sokkal nagyobb problémát tud ebből generálni. Tehát én mindig óvatos vagyok ezekkel a dolgokkal kapcsolatban. Ne érts félre, én nem azt mondom, hogy minden környezetvédelmi szabály az úgy van baromság. Nem, szó nincs erről, de néhány dolgot teljesen alaptalannak és szakmaiatlannak, vagy a gyakorlati oldalról megközelítve értelmetlennek tartok. Tehát kell foglalkoznunk a környezetünk védelmével, folyóink, tavak védelmével, de mindig lehet jobb, és kell is, hogy jobb legyen. A másik feltörekvő, visszatérve a termékfejlesztésre, új ötletekre, trendekre, egyértelmű és meghatározó és dinamikusan fejlődő horgászati ág az a harcsahorgászat lesz. Azért, mert a harcsa is eljutott arra a szintre, mint a legtöbb védett ragadozóhal, hogy már nem a pontyok gyilkosa, tehát ez is egy mekkora óriási tévhit volt, hogy régebben, mondjuk egy 5-10 évre visszatekintve, nagyon sok horgászegyesület, aki fogott egy kapitális, mondjuk 20 kg felett méretű harcsát, a következő évben ingyen horgászhatott. Vérdíj volt rajtuk szinte. Szó szerint vérdíj volt rajta, az kötelező jelleggel ki kellett venni a vízből, fölógatták a tópart első fára, mellé állt a horgász, büszkén a pontyok gyilkosa, a vízből kivéve. Hát emberek, a harcsa sokkal értékesebb, mint a commerce ponty. Jelen pillanatban egyébként történelmi mélyponton van a pontynak az ára is. Olyan mennyiségű van a különböző halnevelőkben, hogy nem tudnak vele mit kezdeni. Tehát egyszerűen nem tudják fölvenni már a horgászegyesületek, mert mindenkinek fullon van pontyal a tava. Eljutottunk erre a szintre. Szóval értéktelen hallá, némi túlzásra értéktelen hallá vált a ponty, sokkal értékesebb egy dévérkeszeg, amit ugye nem lehet természetesen halászni, sokkal értékesebbé vált, lényegesen értékesebbé vált bármilyen ragadozó hal, és többek között a harcsa. Jó, tehát akkor azt mondod, hogy a harcsázásban van még nagyon komoly potenciál a jövőben. Más ragadozó halainkkal mi a helyzet? Azért te süllőzni is szerettél. Hogyne, nem ennyire életképesek, nem ennyire markánsak, meg ugye a horgászatnak, illetve a horgászoknak is van egyfajta evolúciója. Ha végigjárja valaki nevezzük ranglétrát a horgászatban, akkor jó esetben mivel kezd egy spicbottal. Kevesen horgásznak a spicbottal, bár ezt újra visszhoztuk a reneszánszát a kínai spicbotokkal. Na, ott is még kaptunk, hát akkor ha már feszegetjük a határokat, akkor arról is beszéljünk. Tehát ugye ott is kaptunk hideget, meleget, ugye ott is volt, aki, hát nem azt mondom, hogy eljárást indított ellenünk, hanem ugye kvázi kitiltotta diszkriminatív módon a taváról. Ez egy közös ismerőség. Igen. A spicbotot. Ez se lett volna a probléma, de ugye ő nem a kájvó vagy a kínai spicbotot tiltotta ki, hanem a dömeféle spicbotokat tiltotta ki. Tehát azért az már ilyen durva, diszkriminatív dolog, ahol ugye egyértelműen, kvázi ez olyan, mint a rapala, amikor minden wobblerre azt mondjuk, hogy rapala. Tehát most minden spicbot nem dömes spicbot. Tehát ezeknek vannak... Valamilyen szinten azért egyébként én azt gondolom, hogy ez neked egy elismerés is volt egyben, hogy annyira a te neveddel hozta egy platformra ezt a dolgot, hogy nyilván nem szándékosan, vagy nem hiszem, hogy rossz szándékkal tette volna ezt, csak hát most mi a neve Kájvó, az nem döme mutatta, akkor dömes spicbot. Tehát ez ezért lehetett. Persze, nyilván itt jön megint az, ugye, hogy annyira meghatározó és markáns a média tevékenységünk, hogy tényleg bizonyos termékek, bizonyos ötletek, ugye az egyenlő Döme Gábor és a Haldorádóval, és akkor, ahogy mondott, tehát most jelen pillanatban nem azt írta, hogy Kájvó spicbot. Ki tudja, hogy mi az a Kájvó spicbot, nem írta, hogy kínai spicbot, Dömeféle, azt mindenki tudja. Ott nem volt kérdés, no de hát ez nyilván rám nézve, ez finoman szólva sem volt hízelgő. Ilyenkor persze nekem erre vannak ügyvédjeim, jogászaim, akikkel konzultálok, nagyon sokszor meg kell magamat védeni, mert azért egy időben nagyon komoly trend volt az, hogy akkor álljunk bele Döme Gáborba, mindenféle nem létező provokatív dolgot terjesszünk, sőt, abból ugye egyfajta trendet csináljunk, ennek valahol megállt kellett szabni, nem titok, és nyilván a jó hírnevemet meg kell őriznem, védenem, és akkor, amikor ugye ez eljut egy ilyen szintre, mert ugye az, hogy közszereplő vagyok, az teljesen normális, hogy nekem magasabb tolerancia küszöbbel kell rendelkeznem, mint mondjuk egy átlagembernek. Nekem többet kell tűrnöm, több kritikát kell tűrnöm, mint mondjuk
kedves nézőnek, aki ezt a filmet most nézi. Teljesen ennyi van. De ennek is vannak határai, vannak szintjei, és ugye itt például, amikor a családodat fenyegetik, amikor az életedet fenyegetik, amikor nyilvánosság előtt leírják azt, hogy a torkát legszívesebben elvágnám ennek a szemétládának, de megerőszakolnám is, és nem ragozom tovább. Ilyenek vannak? Igen. A feleségét, a lányával együtt, és még hosszasan sorolhatnám is, és még a durvákat nem is mondom, na akkor itt álljunk meg. Hát nyilván itt elsősorban az a felület a hibás, ahol ezt hagyják, de sokszor az észrevétlen módon fönnmaradt, de hát észrevétlen csak egy darabig. Szóval ezek azért nem lehet játszani, tehát amikor nyilvánosság előtt életveszélyesen megfenyegetnek téged vagy családtagjaidat, és amikor mindenki megtalálható, tehát azt gondolja, hogy most ő a szobájában jól rövegezzen az egészen, beírok a dömének, és akkor majd nem lesz ebből semmi. És akkor kopogtatnak az ajtóján, vagy kap egy hivatalos fölszólítást, lekövetik, utána mennek, megtalálják az embert, és amikor elindul a jogi procedúra, akkor azonnal tudja, hogy hol a helye. Na most nem titok, ugyanez történt ezzel a Tóval is, aki ugye kitiltotta a dömeféle speedbotokat, jogászai ügyvédeim megírták a feljelentést, az ő jogászai ügyvédei szintén ugye erre reagáltak, elindult a csetepaté, és azért azt is tudni kell, hogy bármilyen jogi procedúrának garantáltan 2 ember, aki győztese lehet. Az ügyvéd. A két ügyvéd. Akik évekig elpasszírozzák ezt, és sok millió forintot tevesznek rólad, a végén lesz egy győztes, de ez a Tó tulajdonosa az egy intelligens ember volt, belátta, hogy ez az idők végezetéig nem fog menni, de egy nagyon kulturált, nagyon tisztelettudó beszélgetés történt, ahol elismerte, hogy hibázott, és ezért hajlandó vállalni a felelősséget. Az ügyvédeket, jogászokat zárjuk ki ebből a procedúrából, és ő hajlandó egy nyilatkozatot a nyilvánosság előtt megjelentetni, ahol elnézést kér tőlem mindenféle formában, és nyilvánvaló, hogy úgymond kártérít ezzel a dologgal. Nekem ennyi elegendő volt, tehát nekem nem a pénzére volt szükség, hanem arra, hogy elismerje azt, hogy ő hibázott. Ő nagyon korrekt módon ezt elismerte, illetve ezzel nem volt miért tovább egymással harcolnunk. Ezt megjelentettük, ezeket a közleményeket a különböző média felületeinken, helyre tettük, és azóta egyetlen egy Tó sem mondta azt, hogy kitiltja a dömeféle speedbotot. Nem hallok ilyet. És az elmúlt 1 év pont elegendő volt arra, egyébként több 100 darab KIBU speedbotot adtunk el, hogy azok a horgászok, akik ezt használják, rájöttek, hogy ez nem arra való, hogy a halat legyilkoljuk vele, nem arra való, hogy széttépjük a száját, nem arra való, hogy kettiszakítsuk vele a halat, hanem arra való, amire kitalálták. Tehát egy olyan rugalmas eszköz, amelyel némi túlzással bármekkora hal megfogható. Nyilván nem elsősorban kapitális pontyok fárasztásra van kitalálva, de én Kínában több helyen horgáztam, ahol ezzel bizony 40 kg feletti fekete amurokat is meg tudtak fogni. Igaz, hogy vízisijált a horgász is, de előbb-utóbb az a hal partra került. De ahol megtalálta a helyét ez a módszer, ez a spitzbotos technika, az egyetlen a busa horgászata. A másik, amiben még nagyon közkedvelt és népszerű, az a fekete Afrikából származó afrikai harcsa horgászat. Tehát afrikai harcsa is nagyon szívesen horgásznak vele, és egyszerűen nem hiszed el, nem horgásztani ilyen, ugye? Nem. Épp ide pótolnod. Egy következő lehetőség, hogy mire képes a bot. Tehát te is gyerekkorodban sokat horgáztál spitzbottal, tehát egyszerűen azt érzed, hogy ez el fog durrani, ez el fog törni, most fog eltörni, és nem. Tehát olyan szinten van a botgyártásnak a technikája, technológiája, amely során némi túlzással bármekkora megfogható ezekkel a botokkal. Szóval horgászat evolúciója, spitzbotos horgászat, a következő jó esetben elkezdesz ósós bottal, úszós módszerrel horgászni, sokan kiadják, nem alkalmazzák, elkezdesz ósós felszereléssel felekező horgászatot művelni. Nyilvánvalóan ez megfogod az átlagos méretű pontyokat, vágysz egy nagyon méretű pontra, mert mindenki ugye a pontba látja a megoldást. Ugye erre lehetőséget teremt a bólis pontyhorgászat, áttérsz a bólizásra, a bólis pontyhorgászaton keresztül eljutsz életed pontjához, amelynek a súlya meghaladhatja a 20 kg-ot, ugye itt az államhatár általában 20 kg, de hát arra már mondjuk nagyon ne kapja fel a fejét. Már tolódik azért a 30 fejét. Tehát inkább a 30 fölötti, vagy inkább a 40, vagy az 50 fölötti a pontyméret, ami ugye azt mondják, hogy úristen, tehát ez már mutat valamit. És hogyha ez megvan, akkor hova tovább? Mi maradt? Hát akkor szeretném még nagyobb halat fogni, és Magyarországon csak a harcsa. Tehát a sülőcsuka az nem szolgálja ezt ki, ráadásul nagyon raffináltak a nagy méretű sülőcsukák is, ez maximum 10 kg-ban be is fejeződik a sülőcsuka felső mérete Magyarországon, jön a harcsa. Amiből viszont könnyedén tudsz fogni 20 kg felettit, hogyha van az adott vízterületen, de a szerencséd van, foghatsz 40, 50, 60, 80 kg felettit is. És kimondva, kimondatlanul minden horgász álma vágya, hogy fogjon egy baromi nagy harcsát. Biztos veszem, hogy a tiéd is. Most azt mondod, hogy nem, de igenis.
szeretnél fogni. Te szeretnéd összemérni ezt az erődet, ez egy nagyon férfias játék. Szeretnéd összemérni az erődet egy olyan méretű hallal, amikor azt érzed, hogy ha a féket tovább szorítod, akkor igenis be fog húzni a vízbe. Igenis, ha csónakban vagy, ha ezt tovább húzod, akkor át fogsz billenni a csónak deszkáján. És ezt mindenki meg akar érezni. És ez egy fantasztikus adnál, és akkor megfogod az ilyen nagy harcsat, azt mondod, hogy még egyet akarok. Többféle módszerrel lehet fogni, amiben nagy előlépés és nagy duranás vagy nagy robbanás fog bekövetkezni, ez a bólis és peletes harcsahorgászat. Hasonlóképpen az Ebro folyón. Már most vannak erre tavak, de ezeknek a száma gombamód fog szaporodni, növekedni, és egyre több olyan tó lesz, ahol ezt nyilvánvalóan támogatják, segíteni fogják, és ahol lehetőséged lesz arra, hogy megfogd életed harcsáját viszonylag egyszerű technikával, módszerre. Mert azért nyilván pergetve, vagy pohatestűvel horgászva nem olyan könnyű megfogni időnként, de mondjuk például a nyári időszakban, amikor már víz felmelegedett, amikor a harcsa is lustábbá válik, mert egyébként kinyitja a száját, és mindenhol táplálék van, és nem üldözi már a kis halat olyan mértékben mondjuk, mint tavasszal vagy ősszel, akkor mondjuk egy ilyen pontyos bólis etetésen tényleg ha akarsz, hanem csak harcsát fogsz. Ha most céltudatosan erre horgászol, ennek szólod be a bólit és a peletet, akkor bizony könnyedén foghatsz majd olyan mértékű harcsát, amit lehet, hogy az előbb említett klasszikus harcsázó módszerekkel nem tudsz megfogni. Mennyire igaz az, mert ugye az ellentábor rögtön erre azt mondja, hogy ha rá van szokatva a harcsa úgymond a pelletre, akkor az utána leszokik a ragadozásról. Ez igaz, vagy pedig nem igaz? Ugye az Ebrón kapcsán jött ez így szóba, én ott olvastam egy ilyet egy harcsástól, hogy már nem lehet az Ebrón fogni csak pellettel harcsát, mert annyira hozzászokott, hogy már másra oda se figyel. Még ezt nem tudom, én nehezen hiszem el, mert hogyha nem kap több pelletet és éhes az a harcsa, akkor azért csak elkezd ragadozni újra. Nem tudom, hogy ezt meg tudod erősíteni, vagy... Most megadtad az utóbbi mondatoddal a kérdésre a választ. Tehát a harcsa az egy ösztönlény. Tehát ez nem hülye. Tehát neki a lehető legkisebb befektetett energiával a lehető legtöbb kalóriára van szüksége. Abban a pillanatban, hogyha az Ebróra eltűnnek a peletes harcsa horgászok, ott egy döglött harcsát nem fogsz látni. Nem hal ilyen. Biztos, hogy nem fog ilyen halni. Egyértelműen ragadozni fog, azonnal tudja, hogy onnantól kezdve a halat kell neki enni. Tehát mondom, a halak, ugyanígy a nagy pontyók, harcsák, ezek mind ösztönlények, tehát lehető legkisebb befektetéssel lehető legtöbb kalóriát kell begyűjteni. Nagyon furcsa, amit így beszélgetünk így a halakkal horgászat kapcsán. Ugye a horgászat az egy ilyen empirikus tevékenység, tehát nagyon nincsen kutatása, és akkor itt egy kicsit átköthetünk, amit már te említettél az oktatással kapcsolatban, hogy horgászoktatás, hogy akár ha csak a legnépszerűbb halat, a pontyot is nézzük. Ugye a pontynak a táplálkozásával kapcsolatos kutatások, azok mind tógazdasági kutatások, igen, ahol egész más a cél, mert a tógazdaságban ugye az a lényeg, hogy adott idő alatt minél több húst termeljenek idézőjelben. Nekünk horgászoknak meg az a célunk, hogy adott idő alatt minél hamarabb a etetésünkre tudjuk csalni, éppen ezért ugye teljesen más. Viszont erre vonatkozólag nagyon nincsenek kutatások, vagy legalábbis én nem olvastam, hogy amikor ti például ilyen termékeket fejlesztetek, akkor ti honnan veszitek a tudásanyagot, úgymond a háttértudásanyagot? Nagyon sok tógazdasággal is együttműködünk, és például az ott alkalmazott, tehát nem csak akvagarant pellet létezik a világon, tehát nagyon sok tógazdaság saját maga állítja elő azt a hal takarmányt, amivel neveli a halait. Tehát több olyan tógazdával egyeztettem, akik mögött, akik mellett olyan halbiológusok, halkutatók vannak, akik tényleg tudományos alapon állítják össze a haltakarmányt. Tökéletes módon behangolva a fehérjét, a szénhidrátot, minden összetevőt, vitaminokat, ásványi anyagokat, amelyek a hal növekedéséhez, és az előbb említetted, hatékony növekedéséhez szükségeltetnek. Tehát, hogyha mondjuk egy tógazdaság második nyárra tud termelni 3 kilós pontyot, akkor azt jól csinálja. Tehát az átlagos jobbat csinál, akkor mondom, adjál ebből a pelletből, hát ez egy barom jó cucc lehet, hogyha így nőtt tőle a hal, mint a gomba. És akkor itt jön a dolog rákfenéje, kapaszkodj meg. Mi ezekkel, ugye nekünk is van egy saját tavunk, az Ezüst Tó Horgászcentrum, ez nem titok. Mi ezekből a peletekből vásároltunk, és ugye a saját tavunkba be akartuk szórni. És maga a tógazda mondta, hogy ezt megneted. Hát mondom, nem utáskodj már, hát mondom, hát ha így nőtt tőle a halad, ilyen szép egészséges tőle, akkor nehogy már a mi vízünkbe beszórva ne nőne jobban tőle a hal. Ez nagyon fontos és hangsúlyos. Mivel etetitek a halaitokat? Hát mondom, alapvetően a legolcsóbb klasszik akvagarant pelettel. No, hogyha elkezditek etetni a halat, akkor át kell szoktatni erre a takarmányra, különben bélgyulladást kap. Még egyértelműben beszorod a halnak ezt a takarmányt, azonnal ráugrik, meg is eszi utolsó szemig, mert tényleg egy ilyen tök sok haja.
Tehát a polynak nagyon egyszerű a bélrendszere. És hogyha túleszi magát, akkor egyszerűen bélgyulladást kap. Most nagyon egyszerű szavakat használok, salagmentesen beszélek. Csak úgy lehet biztonságosan bevezetni, és a halnak ezt elfogadhatóvá tenni, hogy a bedobott takarmánynak elsőként 10%-át képezheti az újfajta pelet. Tehát még egy értelműben 10 kg 60 g peletből 1 kg lehet az új pelet. A következő nap 20%, tehát minimum kell egy hét, de inkább 10 nap, amikor teljes mértékben át tudod fordítani a halaidat az új takarmányra. És akkor itt jön egy további érdekes dolog, amit a horgászat során vettünk észre, és ez a nagypolyt horgászat során meghatározó. Kezdetben csak olyan tavakon bojliztam, nagypontra horgáztam, amik nagy nyomásnak vannak kitéve. Mondok néhány ilyen tavat, harsány, merénye, stb. Tehát ahol tulajdonképpen egymásnak adják a horgászok a helyet. Tehát ahogy az egyik elment, délután összepakol, majd a helyébe a következő délután. És akkor tudod, beszélgetsz a horgászokkal, vagy megmondják, vagy nem, de általában azért, amikor már távoznak, akkor megmondják, hogy persze fogtak, vagy nem fogtak, és ha fogtak, akkor milyen bojli. És akkor mondja, mit a fekete tintalas bojlival fogta. Hoztál? Persze, hoztam. Na de az ő fekete tintalas bojlia, és az én fekete tintalas bojlim, ha nem ugyanazt kérem el tőle, és horgászok ugyanazzal utána, totál más. És akkor még meg is adja jó szándék, hogy milyen spotokon, milyen területeken fogta a halat. Tehát megvan az etetésnek, a bójának a pontos helye, nem kell kitalálnom. Oda megyek, beszólom a fekete tintalas bojlimat, és 3 napig egy megbeszélt kapásom nincsen. 3 nap kell, amíg átáll erre újra? Az én tapasztalatom az igen. De van egyébként, volt olyan bólis túránk, ami 0, egy hét 0. Vagy hát jelentéktelen mennyiségű hali kukázva, tehát nem fogtunk semmit. És ez nem azért van, mert rossz a csali, és akit eljutottunk egy nagyon fontos témához, amikor tudod, én fölteszem mondjuk, hogy a legend pelet édeslanász csalival a világba bárhova megyek, én azt bárhol fölteszem, én mindenhol azzal pontot fogok. És akkor az első kommentelő, ő ezt megvette, neki az óriási csalódás, ő ez egyetlen egy darab pontot, még egy keszeget se fogott, míg az akármilyen márkának a tiradéke ennyibe került csaliával halálra fogta magát. És itt jön a lényeg, ez nem a csali problémája. Minden víz más és más pH értékkel rendelkezik. Minden víznek tulajdonképpen van savas, lúgos képhatása. Ugye ezt az átlaghorgász honnan is tudná, meg hát nem én is akar ezzel foglalkozni. Ő azt látta, hogy Döme Gábor filmjében föltette a legendpelet édesanász peletet, föltűzte, bedobta, és fogja az ekkora pontyokat. És akkor most ő bedobja, és akkor őt becsapták, mert ő nem fog ezzel semmit. Ugye ez igaz a bojlira is, ugye ez igaz bármilyen csalogatóanyagra is. Tehát az esetek döntő többségében, és akkor hosszú körmondat vagy gondolat végén oda kanyarodunk a lényeghez, amit mondtál, mi csak úgy tudjuk a fejlesztéseinket valamilyen szinten tökéletesre hangolni, de nincs soha tökéletes, hogy tapasztalati úton begyűjtjük azt, hogy mi történik. Tehát nálunk olyan nem fordulhat elő, hogy úgy hozunk forgalomba egy terméket, hogy azt több különböző vízterületen, több különböző időszakban, tehát legalább tavasz, nyár, ősz, ne próbáltuk volna. Tehát nálunk a fejlesztési időszak minimum 1 év kell, hogy legyen. És azt azért is mondom ilyen bátran, egyértelműen és fesztelenül, mert a horgászaink, a vevőink ezt látják, hiszen látják a filmeket az előzetesekben, és ők már ugye szeretnék azt, nem, hát be is mutatjuk, és ők szeretnék azt a terméket megvásárolni, de mondjuk, hogy ez még nem megvásárolható, mert még nem tökéletes. És hogyha eljutunk egy olyan csalihoz, akkor maradjunk mondjuk egy csalinál, legyen az egy bojli, amely mondjuk 10-ből 8 vízterületen működik, akkor megvan a Szent Grál. Tehát olyan, hogy 10-ből 10 működjön, ilyen soha nincs. Tehát ilyen csali a világon nincsen. Mert ha lenne ilyen csali, vagy lenne ilyen etetőanyag, akkor a boltok polcain alapvetően 2 termék lenne. Az egyik nagy A-val, a csali, a másik nagy azzal, az etetőanyag. És akkor ezt a 2-t kell magaddal vinned. És garantáltan működne mindenhol. Ilyen nincs, ilyen a világon nincs. Tehát ezért van az, hogy a versenyszerű horgászatban tanultuk, tapasztaltuk azt meg, hogy elsőként ugye, főleg a nagyvilágban megyünk, tudnunk kell azt, hogy az adott vízterületen mi működik. És ugye itt mindenkinek félre kell tenni a büszkeségét, félre kell tenni a márka függőségét, ha kell, akkor egy szenzációs kell bedobni, ha kell, akkor egy fándenhelyzetőanyagot kell bedobni, ha kell, akkor egy akármilyen helyi lokális kaját kell bedobni, és nem funnyogni, hogy hú, az milyen szar, meg azt én nem ismerem. Nincs opció. Tehát a halahhoz van hozzászokva. Vagy persze dobhatod te az általad bevált, sikeres etetőanyagot. 3 hét után megeszik. Így van. Tehát a verseny vége, az utolsó forduló már jó lesz, de addig a vége van a versenynek. Ilyen egyszerűen egyébként a megtapasztalása, tehát sokat kell a vízparton lenni, sok olyan értékes és értelmes teszthorgásztal kell együtt dolgozni, akik tudják a dolgokat. Én büszke vagyok a csapatomra. Ezek mind ilyen közhelyes szavak egyébként, hogy egy ember kevés.
Most egy újabb érdekes gondolatot fogok mondani, én nem szeretek dolgozni. Én nagyon szeretek horgászni, és nagyon szeretek azokkal a dolgokkal foglalkozni, amiben én ki tudok teljesedni. Én közgazdász vagyok, én mindig alkalmazom az értéklánc nevű fogalmat. Sok ember számára ez már sokat mondó, sok ember számára nem. Mi kell az értéklánc? Mindenki kizárólag azzal foglalkozik, és felemelem a kezemet, amihez ért. Tehát én úgy gondolom, hogy jó szervező, jó marketing szakember vagyok. Én foglalkozok ezzel. Nem értek már a gyártáshoz, nem értek a gyártásnak azon a ahhoz a szintjéhez, ami egy professzionális terméket valóban fogóssá tesz. Foglalkozni ezzel a gyártó. Teszthorgászat. Nagyon szeretek horgászni, de egy emberhez kevés. Ehhez egy csapat kell. Legyen egy olyan csapatod, akik tudása, tapasztalata összeadódik. És akkor még hosszasan sorolhatnám, tehát 1/100, ha szétosztjuk a feladatokat, és csapatban dolgozunk, és alkalmazzuk az értéklánc nevű fogalmat, amikor még egyszer mondom, mindenki csak azzal foglalkozik, ami a feladata, amihez ért, akkor sokkal, de sokkal gyorsabban és hatékonyabban haladunk. Nagyon sokat tanulok a külföldi túráim során például Ázsiából. Ugye Ázsia a legjobb példa arra, hogy hogyan lehet rendkívül alázatosan végezni a munkádat. Ázsiában minden a munka körül forog. Minden. Ha van munkád, akkor van mindened. Az egy teljesen normális dolog, hogy, és ez nagyon durva, amit mondok, a testvérednek a hétvégén van az esküvője. Ha téged beosztottak Kínába a hétvégi munkára, akkor te dolgozol. Ha meghalt a nagyapád, még durvább, a temetés a hétvégén van, de téged behívtak a munkahelyedre, hogy hétvégén dolgozz, akkor te dolgozni fogsz. Tehát ezek Európában elképzelhetetlenek. És emellett, ami nagyon fontos, hogy úgy állnak a munkához, hogy ő nem akar főnök lenni. Ugye Magyarországon mindenki, amikor dolgozik, akkor azon gondolkozik, hogy hogyan lehet fejlebb lépni, és hogyan lehetne egyébként azt megtenni, hogy ne nekem kelljen a téglát itt a házépítés során rakni, hanem hogyan lehetnék én a művezető, aki elmondja, hogy rak te a téglát. Ázsiában, amikor Japánban voltam, ott láttam először egy építkezésnél egy eligazítást. Hát ahogy elképzeled Japánt, ez pont így van, mint a filmekben látod, mindenki rezenisten arccal előre, nem a telefonját nyomogatva közben, hogy barátnőm éppen mi van, vagy mi történik. Tehát mindenki előre néz, a kezét hátratéve, durva, mint egy kivégzésre készültek volna. Tehát még a testtartás is azonos volt, és a művezető egy ilyen hangos bemondóval beszélt, hogy hogyan kell, majd a téglát rakni. Tehát ott föl sem merül az benned egyébként, hogyha neked az a feladat, hogy téglát rakt, hogy te mással foglalkozz. Nem tudom, tudtad-e például, hogy a legtöbb felhőkarcolót a világon japánok építik. Pont ezért a rendkívül alázatos, hatékony munkavégzés miatt, amikor mindenki arra törekszik, hogy a saját dolgát maximálisan tökéletesen ellássa. És hogyha a főnöke, itt egy hangsúlyos szó van, amikor a főnöke úgy ítéli meg, hogy te már többre vagy hivatott, te már magasabb szinten lépsz, akkor a főnöke lépteti elő. Nem ő kér azt, hogy nem kaphatnék több fizetést, nem léphetnék előbb, meg igazából ezt rohadtul nem szeretem ezt a munkát. Jó, hozzá kell azt is tenni, hogy Ázsiában nem annyian élnek, mint Magyarországon. Tehát amikor ezt a kollégáimnak elmondom, akkor itt hogy mindenki végighallgatja, akkor holnap fölmondok, ne, maradj még, nagyon hasznos vagy a cégnek, tehát nagyon szeretlek, meg nekem még minden nap este még, akkor még a családi életükkel is kell foglalkoznom, meg kell őket gyúrni, hogyha meghúzódott a hátuk, szándékos a sarkosítom. Tehát ilyen Ázsiában elképzelhetetlen, mert hogyha te nem végzed a munkát megfelelő módon, azt mondod, hogy én előrébb akarok lépni, de a főnök ezt nem így ítéli meg, akkor téged kirúgnak, és másnap 10 másik van a helyetted. Most itt Magyarországon valaki kilép a munkahelyére, akkor nem lesz, aki helyette jöjjön. Sőt, más vendégmunkásokat kell behozni, hogy nem véletlenül jönnek. Hogy pótolják a kieső munkát. És ugye ami nagy érvágás lesz, most nem akarok erről hosszan beszélni, a magyar munkavállalóknak pont az ázsiai vendégmunkások, akik kevesebb pénzből sokkal hatékonyabban, rendkívül alázattal elvégzik a munkájukat. Igen, azért ott más a történelmi háttér, meg más a kulturális háttér is nyilván, tehát egész más volt Európa történelme, mint az ázsiai országoknak a történelme, ez talán oda is visszavezethető. Viszont akkor egy kicsit kanyarodjunk megint időbe vissza. A Haldorádónak a indulása, és most kimondottan a kék oldalra gondolok, ugye nagyon sokan ezt így apostrofálják, vagy így emlékeznek rá, mert közben megváltozott a dizájn, de ugye akkoriban ez a kék oldal volt, ez a webes történet. Ebbe is én azt gondolom, hogy ti úttörők voltatok, legalábbis én, amikor az első számítógépemet beszereltem és rákerestem így a horgászatra, hogy mit lehet elérni a világhálón horgászat kapcsán, akkor a vízpart.hu és a Haldorádó volt, az pont akkor indultatok, mint később kiderült.
Ez honnan jött ez az ötlet? Ez egy tervezett dolog volt, vagy pedig egy szembejövő lehetőség? Az utóbbi. Tehát Kapolyi András, aki mind a mai napig az oldalunknak a web designere, és a webes üzletágban egyértelműen nekünk az üzletfelünk, üzleti partnerünk, ő ajánlott nekem egy ilyen lehetőséget, és ő egy nagyon okos ember, ő úgy ajánlotta nekem ennek a weboldalnak az elkészítését, hogy azt mondta, hogy ezért nem kér pénzt. Látja, hogy ez mert ugye akkor már ugye mi hirdettünk a különböző újságokban, akkor ugye ismerte már a tevékenységemet, mert ő maga is horgász, és azt mondja, nem látja, hogy lenne mögöttünk weboldal. De hát mondom, még most azért ez nem 2002 vagy 2000-es évek elején, ez még nem egy nagy bűn, hogy nem volt weboldalunk, de azt mondja, a világ ebbe az irányba halad, és azt mondja, nagyon fontos lenne, hogy legyen nektek időben egy weboldalatok, de ez nem weboldal lesz, hanem egy horgászportál, amely egy közösségépítő szerepet fog betölteni. És amikor ezt így vázolta, nekem ez baromira tetszett. És mondom, mennyi pénzt kérsz érte? Még egyszer elmondom, nem kérünk érte pénzt, mi ezt leprogramozzuk, megcsináljuk nektek, nyilvánvaló, hogy lesz mellett egy webáruház, és hogyha ez a webáruház olyan mennyiségű profitot fog termelni, akkor én kérem ennek a kasztám, hogy a 30%-át kérte. Most a Nunának a 30%-át boldogul adod egyébként. Ez most már nagyon fáj. Ez most már nagyon fáj nekem, de ezen már ebből nem tudok kilépni. És azt mondtam, hogy legyen. Megcsinálta, elindítottuk, és mint egy atomrobbanás, olyan volt az oldalunknak a hatékony működése. Ugye egy konkurensünk volt a vízpart.hu, azt 2 évre rá megvettük, tehát a domain, ha beírott, hogy vízpart.hu, akkor Haldoráról jön be. Tehát azt megettük, és akkor onnantól kezdve egyeduralkodók lettünk. Persze későbbiek folyamán jöttek újabb oldalak, de annyira domináns, annyira meghatározó volt a mi jelenlétünk, tevékenységünk, hogy igazából, mint már korábban említett a Rapala, tehát hogyha wobblerre gondolsz, akkor mindenki a Rapalára gondol. Ott van 1 millióféle különböző wobbler. Igen. Tehát hogyha internetes horgászportálra gondolt valaki, akkor mindenki a kék oldalra gondolt. Ugye a tevékenységünknek, meg a népszerűségünknek az okát az adta, hogy akkor még ugye nem volt Facebook, Igen. nem voltak különböző ilyen cselegő fórumok, nekünk volt egy fórumunk. És ugye a fórum köré naponta több száz, volt, hogy több ezer komment jött. Mi ugye ezeket alapvetően próbáltuk szűrni, mert nem mindenki értett 100%-ba egyet a mi tevékenységünkkel, vagy az ott leírt kommentek, és akkor kialakult egy ilyen anyázás, kialakult egy ilyen nagyon durva káromkodás is, amit nyilván szűrnünk kellett, ezeket az embereket tiltanunk kellett, ezek ugye rossz néven vették, akkor ugye kialakult egy ilyen kellemetlen kommunikáció, de hát tudomásul kell venni, hogy ez a mi tulajdonunk volt. Én most vettem a fáradtságot, hogy eljövök ide hozzád, és hogyha mondjuk tiéd lenne ez a szoba, ugye amit az emberek nem akarnak megérteni, hogy a demokrácia, az nem azt jelenti, hogy nekem mindent lehet, a demokrácia egy lehetőséget teremt arra, hogy kiteljesedj. Tehát most ugye élek azzal a demokráciával, élek a szólásszabadságnak azon jogával, hogy bejövök a lakásodba, azt mondom, hogy Csaba, te ilyen körülmények közepette vársz engem. Tehát nem szégyelled magadat, hogy egy ilyen kopott párnát tesz ide mellém. De ez a bútor, amit ide tett, tehát nézd be, ez is hát teljesen avittos. Ezt egy darabig így hallgatod, és azt mondod, hogy figyelj Gábor, ott az ajtó. Tehát húzz a picsába innen. Tehát, és ugyanez a webes felület is egyébként, az emberek ezt nem veszik tudomásul, vagy nem akarnak erről tudomást szerezni, hogy az a horgászportál, vagy az a Facebook csoport, vagy bármilyen csoport, ahol ők kommunikálnak, nem tehetnek meg akármit, mert az valakinek a tulajdona, és a tulajdon tisztelete az első számú alaptörvény, amit mindig be kell tartani. Pont, ezt nem kell tovább ragozni. De viszont ez a fórum annyira népszerű volt, hogy ugye ez kinőtte magát fórumtalálkozókká, és az egyik ilyen fórumtalálkozót találkoztunk mi, és akkor ugye indult a mi ismerettségünk, és ugye mi nem beszéltünk arról, hogy nyilván az ismerettségünkhöz hozzátartozik az is, hogy te egy meghatározó alapköve voltál a Haldorádó horgászportálnak. Neked 217 írásod érhető el jelen pillanatban a Haldorádó horgászportálon, mert ugye a Haldorádó attól is lett több, hogy minden áldott nap, mind a mai napig friss, aktuális írást ad. Tehát tulajdonképpen mi egy online horgászújság is vagyunk, ahonnan információt lehet gyűjteni. De hogy idő után felbírtuk a lehetőséget annak, ugye, hogy itt az információ áramlás az írásokban már úgymond avittossá vált, már a 2000-es évek elején is csináljunk filmeket. És ugye többek között neked, tehát bármilyen furcsa, az élet, hogy egyébként egára játszik, tehát ezért is vagyok itt, és fogadtam el a te meghívásodat, úgymond törlesztve azt, amit te annó nekem adtál. Többek között neked, és Takács Péter kollégámnak, aki mind a mai napi kollégám, köszönhető az, hogy elindult a Haldorádó horgászportálon a videós tartalmak gyártása, ugyanis Csaba, azaz te, ugye készítettél nekünk olyan horgászfilmeket, amely különböző horgászeszközök tesztelésében indult először, majd később ugye aktív, komplett horgászfilmekben teljesedett ki. Hozzáteszem és hangsúlyozom, nem volt még YouTube.
Nem, igen. Tehát akkor még nem volt elérhető a YouTube. Webbe volt A webbe volt beintegrálva, beépítve. De hát ezek akkora hatással voltak az emberekre, akkora egy duranás volt, hogy azt leírni sem tudom. És tulajdonképpen a Haldorádó YouTube csatornájának az alapjait, a filmes projektünknek az alapjait ti tettétek le. És most ugye ott tartunk, erről beszélgettünk az indulás előtt, hogy jelen pillanatban a horgász csatornák között a Haldorádó horgászportál Európában, még egyszer mondom, fontos és hangsúlyos a horgász tartalmat gyártó horgász portálok között. YouTube csatornák között a Haldorádó Európában a harmadik. Legnagyobb nézettséggel rendelkező oldal. Ugye Juri Grisendi vezeti, ez egy olasz harcsahorgász, harcsázás népszerűségét is jelzi egyébként. Ő rendelkezik a legtöbb feliratkozóval, 516 000, és ő rendelkezik a legtöbb megtekintéssel, 206 millió a megtekintése. Akkor a következő, az ismert horgász oldalak közül, az a Korda, ugye a pontyos oldal, 260 000 feliratkozójuk van, és 96,5 millió megtekintésük van. És olyan a Haldorádó, meglepően kevés feliratkozó hozzájuk képes, de mégis nagyon megtekintés, 119 000 feliratkozónk van, és 73,7 millió megtekintést tudunk az 1650 megjelent videó mellett. Jelen pillanatban 1650 videó érhető el a Haldorádó YouTube csatornáján. És akkor megelőzzünk ilyen nagy neveket, mint a Fox és a Nash, például ugye ismert angol márkák. És úgy itt jön az, hogy mennyire fontos az angol nyelv. Hát a mi csatornákon azt nem sok angol nyelv hangzik el. Ahogy te mondtad, egy ismeretlen nyelven, érthetetlen nyelven beszélünk, jó, nagyon sok filmünk, ugye, minden meghatározó filmünk ugye különböző nyelvi feladatokkal van ellátva, de mégis amikor megnézzük, akkor egyből nem értik annak a tartalmát. Ez hihetetlen, hogy Magyarországon, egy ilyen kis országban ilyen nézettséget és ilyen népszerűséget lehet elérni. De ugye ennek a rendkívül erős médiafelületnek köszönhetem azt, hogy jelen pillanatban Haldorádó termékekkel Európa majd minden országában jelen vagyunk. Tehát ugye nekünk a mencsvárunk, a fejlődésünknek a szent grája, az az export. Tehát ugye látjátok is esetleg a Facebook posztokban, hogy büszkén posztolom, hogy most mit tudom én, lengyel, román, bulgár, svéd, stb. Partnerem rendel tőlünk árut, és hogy milyen volumenben van jelen. Most egyébként nem tudom, mikor adod le ezt a podcastot, de nincs lehetősége. Most ezen a hétvégén zajlik, Prágában, Európa egyik legnagyobb horgász kiállítása. Meghatározó felületen ott van egyébként a Haldorádó stand is, a Haldorádó termékek is ott vannak. Tehát mindenhol ott vagyunk, annak érdekében, hogy népszerűsítsük a termékeinket, és etalon termékként tekintenek Európa nagyon sok országában a termékeinkre, és ugye főként a pontyos és a metódféder horgászathoz kifejlesztett termékekben, mert ugye köztudott, hogy Magyarország mind a mai napig a legeredményesebb a metódféder horgászatban. És az tök jó egyébként, hogy erről veled beszélhetek, mert ugye most nem visszadobva a labdát, de talán kevesen tudják, hogy neked köszönhető többek között az, hogy Magyarországon elindult a metódféder versenyszerű horgászat, és az, hogy ilyen szinten tart. Neked volt az álmod, vágyod az, hogy ebből világbajnokság legyen, megvalósítottad. Persze mondod, hogy igen, segítettek, stb. A te kitűzött célod volt, megvalósítottad, amiért mi köszönettel tartozunk, hozzájárultál ahhoz, hogy közösen ketten két csapatvilágbajnoki címet gyűjtöttünk be. Ugye így lettem 3-szoros csapatvilágbajnok. Egyébként a Dél-Afrikában is, amikor világbajnokok lettünk, te voltál segédkapitány, vagy másodkapitány, ugye? Igen. Tehát akkor abban a világbajnoki címben is van kanalad. És azáltal egyébként, hogy ilyen eredményes a magyar versenysport világviszonylatban is, ezáltal nyilvánvaló nagy figyelem irányul ránk is, és ugye az főként angol kiegészítők és csalik mellett ugye rendkívül mértékben felerősödött a kelet-európai régiónak a jelentősége. És itt jön az egyébként, hogy amikor mondjuk maradjunk egy lengyel horgászboltnál, amikor elkezdi nézegetni azt, hogy ezek a fiúk ilyen eredményesek, akkor ha szeretnék az ő termékeikből vásárolni, ha tetszik, ha nem, mibe fog belakadni, melyik csatornába fog belakadni? A Haldorádó. A Haldorádónak valamelyik, vagy a Facebook, vagy a YouTube, vagy a TikTok, vagy az Instagram csatornájába fog belakadni. Hozzáteszem egyébként, hogy mind a 4 felsorolt média feleten a legnagyobb követőbázissal mi rendelkezünk, egyéni emberként pedig mindenhol én rendelkezem a legnagyobb követőbázissal, mindenhol 100 000 fölött van ugye a követőbázisom, kivéve az Instagram. Ott nagyon nehéz egyébként építeni a közösség oldalt, és hogyha ezek a viszonteladó partnerek Nyugat-Európából, vagy Kelet-Európából, vagy bárhonnan szeretnének termékeit vásárolni Magyarországról, elsőként a Haldorádó fog velük szembe jönni. Ugye nekünk a média
támogatásunk, a marketing támogatásunk adott, az eredményeink adottak, a termékeink adottak. Ilyen egyszerű a siker receptje egyébként. Szóba került ugye már az előbb felsoroltad, hogy milyen nézettséged van, vagy ismertséged van. Meg utaltál is már rá, hogy ugye vannak, akik meg irigyek, vagy leszólóan, és mondtad, hogy azt is, hogy közszereplőként ugye neked több mindent kell elviselni. Mégis egyébként így emberileg téged, hogy él meg az, hogy nagyon sokan kedvelnek, de nagyon sokan meg pont tényleg, ahogy mondtad, a pokolba is kívánnak. És azért én tudom azt, hogy persze ezt így magában mondja az ember, hogy jó, hát ezt ugye el kell tudni viselni, de azért valahogy csak az embernek a lelkébe marad, amikor valakit igazából mindenféle különösebb ok nélkül, nem azért, mert nem szimpatikus vagy rosszat szólt, el kell ezt tudni viselni. És ezt mondom ezt úgy, hogy említetted ugye, hogy mi is már régóta ismerjük egymást, és hogy nehogy valaki azt képzelje, hogy nekünk is állandóan felhőtlen volt a kapcsolatunk, mert nekünk is volt konfliktusunk, mi is volt úgy, hogy összevesztünk. Hogyne. De azt tényleg bárki meg szokta kérdezni, azt mindig el szoktam mondani, hogy tehát egy dolgot a Döme Gáborról tudni kell, hogy ha véletlen hibázik, vagy ha véletlen valaki más hibázik, akkor el tudja fogadni a bocsánatkérést, sőt, ne adj Isten, ő maga is erre képes. És mégis ezt hogyan tudod te így feldolgozni? Mert én nekem egy bizonyos szint után már úgy, hogy mennyiségben, mert nyilván én is kapok kritikákat, de közel sem olyan mennyiségben, meg közel sem olyan súlyos, vagy olyan durva megnyilvánulásokat, mint te. Biztos, hogy nekem el kéne mennem egy pszichológushoz, hogy én nekem ebbe segítsen. Te ezt hogy tudod feldolgozni? Szerintem ez embertípus. Tehát a legnagyobb példaképek, most durva, hogy ezt mondom, a politikusok. Tehát azok mi szitkot, átkot kapnak, és teljesen, hogy melyik oldalt vagy. Tök mindegyik kapja így. Tehát amikor tudod, a magánéletedet boncolgatják, amikor azt boncolgatják, hogy mit ettél, vagy mit nem ettél, és tehát mondom, ne menjen politikusnak, aki ezt nem tudja elviselni, ne menjen horgász közszereplőnek, aki ezt nem tudja elviselni. Hozzáteszem, teljesen őszintén egyértelműen beszélek erről, a kezdeti időszakban ezt baromira nem értettem. Baromira nem tudtam földolgozni, hogy mondom, én nem akarok senkinek sem eladni semmit. Mert ugye a filmeimet egyértelműen reklámfilmnek minősítették, egyértelműen az arcukba akarom tolni, egyértelműen el akarom nekik adni. Többször visszanéztem a filmet, ezt mondom, hol hangzott el? Tehát soha egyetlen egy promóciómban, egyetlen egy filmemben, egyetlen egy bármilyen megnyilvánulásomban nem hallhatja senki azt, hogy most nincs más kézzelfogható dolog, mint ez a videókazetta, hogy vedd meg ezt, és akkor ezt megveszed, akkor garantáltan megfogod életed halált. Ilyen hibát nem követek el. Én kizárólag azt mutatom be, hogy hogyan alkalmazom, hogyan használom, hogyan vagyok eredményes, és ebben semmi trükközés nincsen, vagy erről is mindjárt beszélünk. És a néző el tudja dönteni azt, hogy számára szimpatikus, ő ezzel tud azonosulni, ő ezeket a termékeket ki szeretné próbálni, vagy sem. És akkor itt jön az, hogy akik viszont megszólnak, akik viszont támadnak, nem értem, miért teszik ezt. Miért tartják fontosnak azt, hogy ezt a nagy közönség elé tárva, minél hangosabban ordítva a tudtomra hozzák. Mindig tudjuk azt egyébként, hogy az elégedetlen vevők, ugye, azok sokkal hangosabbak, míg az elégedettek, azok csendben vannak, mert hát nyilván azt kapták, amit kértek. És ugye a kezdeti időszakban, amikor egyre intenzívebb lett a közszereplésem, egyre több helyen jelentem meg, és egyre népszerűbb lettem, és ugye nyilván ez arányosan növekedett az engem utálók és kritizálók száma, akkor ezt nehezen tudtam feldolgozni. De megvan bennem az a fajta képesség, hogy ezen túl tudtam lépni. Édesapámnak volt, megboldogult édesapámnak volt 2 hasznos mondása. Az egyik az, hogy nézd meg, hogy ki az, aki ezt mondja. A másik pedig oda menj, ahol szívesen fogadnak. Mennyire igaz. Szóval, amikor utána néztem annak, hogy aki engem nyíltan támadott, hogy én rossz kereskedő vagyok, inkorrekt kereskedő vagyok, stb., az kiderült, hogy ez horgászboltos volt. Utána néztünk. Egyértelmű volt, nem volt nehéz összerakni, hogy azért tette, mert konkurenciája vagyok, mert nyilvánvaló le akar engem járatni. A következő, amivel rendszeresen támadnak a horgászfilmek készítése során, hogyan van az, hogy akárhova mész, de mindig megfogod azt az adott halat. Hát azért, mert ilyen típusú ember vagyok. Tehát rendkívül eltökélt, céltudatos, fanatista őrült állat. Nem tudom ezt másként mondani. Hát mert ő próbálta, és neki ez nem jött össze. Hát azért, mert nem értesz hozzá. De hát ezt nehéz beismerni, hogy egy horgot nem tudsz megkötni, egy végszeréket nem tudsz összeállítani oly módon, hogy esély legyen azt alatt megfogni. Én a világ bármely pontján vagyok, bármilyen körülmények közepette vagyok, nekem az agyam mindig azon jár, azon kattog, hogy hogyan lehet azt alatt megfogni.
Nagyon sokan mondják, ez a másik kedvencem, ebből könyvet tudnék már írni, hogy melyik tavon etettek nekem hetekkel előtte. Igen, ezt sokszor hallom. Tehát mondom, ebből már egy könyv megtelt volna. Legutoljára, amit le is írtak konkrét, az a Tokai Kovács tó volt, ahol leírták, hogy az egész tavat kibéreltem 5 millió forintért, nekem etettek 2 hétig, lementem és nem fogtam semmit. És akkor az egésznek csak annyi a szépség hibája, hogy én még soha nem voltam a Tokai Kovács tavon. Pedig megetették. Pedig kifizettem az 5 milliót állítólag, előkészítették a helyet, és ráadásul ott voltam és horgáztam, nem fogtam semmit. Nagyon sok ilyen tó van, ahol én már megjelentem, ahol nekem rendszeresen van készítve a terület, ahol rendszeresen be van etetve, és nekem csak egy dolgom van a halakat megfogni. Nem tudom ez ellen mindegyik ellen megvédni magamat, de amikor találkozok ilyen kommenttel, akkor, és kikerülhetetlen módon már van rajta mondjuk 50-100 like, mert imádják az emberek, ezen csámcsogni, hogy végre megdőlt a döme, végre valaki egyértelmű bizonyítékkal rendelkezik, mert hát a tógazda is ezt állították, hogy a tógazdától tudom, akkor csak annyit kérek, hogy írd le a tó nevét. Ja, tudom, mi lesz, akkor persze az ügyvédjét ráúszítod. Nem fogom, nem fogom meg, csak írd a tó nevét, vagy a tógazda nevét, akit véget ér a kommunikáció. Nincs tovább. Egyébként én is ugye elég sok filmet készítek, és az viszont igaz, hogy néha magukat a vendéglátó tógazdák is, jártam már úgy, hogy elmentem a megbeszélt forgatás, és azzal fogadtak, hogy megetettem ám a helyen, passzál. Még árt vele. Igen, én mondtam is, és mondom, hol etetted meg, mondom, akkor nem odaülök, mert én nem azért jöttem eleve, tehát azért azt is tudni kell, tehát akik filmet néznek, hogy sokszor azért valóban van egy ilyen jóindulatú segítő szándék is a tógazdák részéről, tehát előfordulhat egyébként egy ilyen, de nem ez a gyakori, én is azt mondom. Tehát ugye majdnem 30 éve foglalkozok filmforgatással. Tehát 30 év alatt nem igaz, hogy nem készült már egy olyan felvétel, ahol tényleg látszik azt, hogy a tógazda 2 hetet etett nekem. Miért nem látom ezeket? Bár ugye, ami kicsit nem múlik az AI technikával, megosztató, mesterséges intelligenciával nem lennék meglepődve, hogyha a következő időszakban látnánk ilyet. Nem akarok nyilván ezt nem akarom bevonzani, de hát amilyen gyorsan fejlődik a technológia, amit kimondasz, kvázi azt egy néhány ügyes programozó gond nélkül megcsinálja. Olyan már kétségkívül van, főleg a TikTokon terjed, hogy az én hangommal, sokszor csak az én hangommal, ugye, hogy nézd benne édes aranyos, mekkora, milyen nagy kukac. Tehát folytatás, tudod, egy teljesen más képtartalommal van megjelenítve, basszus kulcs, tehát ezeket tudom, hogy látom, akkor röhögök rajta. Nem egyszer van, hogy kivágnak ugye egy film jelenetet, amin egyértelműen én beszélek, egyértelműen az én arcom van, de egy teljesen más közegbe, kontextusban elhelyezve, ahol ugye kompromitáló és ilyen megmosogtatni való. Addig, amíg így játszanak velem, azt gondolom, ez belefér, de nincsen gond. Hát én ezzel kapcsolatban egy szitu volt, amikor horgászverseny ezüstó, ugye volt egy csali, amit ott Csipi elárult nekem, igen, nagyon jól működik. Nekem nem volt ilyen, bementem a boltba vásárolni. Ben volt egy srác, akiről én tudván tudtam, hogy nem a rajongód. Ő is megvette azt a csalit, így nagyon lopva így körbe nézett, kiment, és akkor visszaértünk a tóhoz, és akkor azt láttam, hogy lecsavarja a kupakot, és elővesz egy másik, és átönti. Akkor néztem, és mondtam, figyelj már, mondom, ez a kurva gáz. Hát, mondom, láttam, hogy ott vetted meg azt a csalét, és mondom, most átteszed egy másik edénybe, azt mondja, nem mondja már senki, hogy ennek a köcsögnek a csaliát használom, de mondom, csezd meg, mondom, akkor is azt használod. És ugye az eredményességhez meg kellett, mert pont a titovatok az egy olyan tó volt, akkor éppen az a csali marhára működött. Az kiemelkedő módon működött, igen. Ha már így említetted egyébként a családot, és egy kicsit akkor beszéljünk már egy kicsit a magánéletedről. Ugye mondtad, hogy Andrea az első nagy szerelmed volt, akit el is vettél feleségül. Nem kapkodtad el azért te sem, én is elég későn nősültem, de te szerintem még jóval utána, már a gyerekek ugye megvoltak, amikor megvolt az esküvő. Ő hogy viszonyult ehhez a dologhoz, hiszen azért te már egész fiatal korodtól kezdve nem nagyon voltál otthon, vagy legalábbis nem ez a buli arc voltál, hogy állandóan buliról bulira jártatok volna. Most meg aztán különösen, mert hát erre is nehéz volt időpontot szakítani veled, hogy éppen nem is az, hogy ráírja, hanem egyáltalán itthon legyél Magyarországon. Hogy bírja ő ezt elviselni, vagy hogy áll ő ehhez hozzá? Pontosítanék, nem az első nagy szerelmem volt. Tehát én 24 éves voltam, amikor elismerkedtem vele, ő pedig 19 éves volt. Tehát mind a kettőnknek volt már kapcsolata, erről nyíltan őszintén beszélünk, de ez így van rendjén. Persze.
És amikor megismerkedtünk, akkor ugye kérdezte, hogy van-e valami hobbi, stb. Hát mondom, van horgászat. De ezt minden lánynál eljátszottam, és milyen sűrű szoktál menni horgászni? Hát majd úgy tapasztalni fogod. És minden kapcsolatomban előbb-utóbb eljött az a pont, eljött az a súrlódási felület, amikor te most horgászni akarsz menni? Igen, mert hát most eszik a csuka, teljesen mindegy, vagy eszik a süllő, vagy eszik a ponty, vagy te télen is mész, te nyáron is, te mindig mész? Hát én mindig. És akkor a legtöbb nő, tehát ezt nem tudta elviselni, és általában ők léptek le, dobbantottak a kapcsolatból, és Andreával, jelenlegi párommal, feleségemmel, akivel kereken 30 éve leszünk idén, március 3-án, még egyszer mondom, március 3-án, hogy 30 éve, hogy megismerkedtünk egy buliba. De azért maradtunk együtt, mert ő tulajdonképpen tolerálta és el tudta fogadni a horgászatomat. Nagyon sok családban a horgászat, szerintem vagy bármilyen szabadidős tevékenység, az azért okoz súrlódást, vagy bármiféle vitát, mert nem bíznak meg 100%-ban egymásban a felek. Tehát konkrétan, amikor azt mondod, hogy horgászni mész... Ja, hogy akkor biztos nem oda megyek. Igen. Tehát a legtöbb kapcsolatban ez van egyébként, és akkor még hajlandó még a nő egyébként elmenni a férfival horgászni is, nem élvez belőle semmit, sőt még vegzálja is, meg panaszkodik, meg ott is ugye azt várja el, hogy ő vele foglalkozzanak, ezáltal totál teljes mértékben tönkreteszi a férfinek a hobbiát és a horgászatát. Nálunk ilyen nem volt. Ez nem igaz persze, hogy nem veszekedtünk, mi az első 3-5 évben nagyon sokat veszekedtünk. Nagyon sokat vitatkoztunk, de én annyira szeretem mind a mai napig, ugye először szerelmes vagy, majd ez később átalakul szeretetté, tiszteletté, kölcsönös együttműködésé, minden szó igaz, amely során ugye nyilván, hogy jönnek a gyerekek, akkor ugye egy olyan dolgot kell, egy olyan kompromisszumot kell hozni, amelyben segítitek, kiszolgáljátok egymást. Egy szó, mint 100, az első 3-5 évben nagyon sokat veszekedtünk, vitatkoztunk a horgászat miatt, de egy idő után úgy elfogadta, mert elfogadta én is azt, hogy ő viszont imádott, szeretett buliba menni. Volt egy baráti társaság, amiben megismertem, és ebben a baráti társaságban ő jól érezte magát. És amikor én megértettem, elfogadtam azt, hogy nem azért megy, hogy más fiúval álljon össze, és minden szav igaz volt, amit mondott, és ő is ugyanígy megbizonyosodhatott arról, hogy minden szavam igaz, amikor elmentem horgászni, és ugye nem hallotta vissza azt, hogy ezzel azzal voltam, akkor onnantól ez a bizalom egyre nagyobb lett. És ugye nyilván egyre többet engedtünk meg egymásnak, és ami nagyon fontos, hogy mi abban támogatjuk a másikat, ami neki fontos. Tehát én nem lebeszélni akarom arról, hogyha ő kitalálja azt, hogy elmegy piláteszre, vagy elmegy jogára, vagy elmegy a barátnőivel Londonba. Én nem erről akarom lebeszélni, hanem azt kérdezem meg, hogy milyen módon tudok ebben segíteni. Amikor én kitalálom, hogy elmegyek Kongóba, akkor persze énekel a haj, hogy hát onnan még élve nem jut vissza senki, de mondom, hát nekem sikerül, vagy most majd beszélünk még arról is, hogy milyen kellemetlen élményem volt Vietnámban. Szóval ezekről nem próbál meg lebeszélni, és már rájött, hogy hiába is próbál bármiféle aggodalmaskodó dolgot mondani, ezt vége fogom hajtani, és el fogok menni. Egyetlen egy dologban kellett őt megnyugtatnom, annyi életbiztosításom van már, hogyha meghalok, akkor a hullámot hazahozzák, illetve a később életük úgymond garantált. Most durva, hogy erről beszélünk, de mi mindenről őszintén beszélünk, mert a halálszele megcsapott most legutolsó túrámon, ahol tényleg minden esély meg volt arra, hogy meghalljak, ilyen még soha nem volt példa, ilyen még soha nem fordult elő, és ez nem játék. Tehát, hogyha felelősség teljesen gondolkodsz, akkor igenis erről is kell beszélned. Egy érdekes dolog, most jelen pillanatban építkezésben vagyunk benne, házat építek, és mielőtt az építkezésbe belefogtam, mi elmentünk egy komplex, nagyon komoly kivizsgálásra. A PET-CT-től kezdve az alsó-felső tükrözésen keresztül, a vérvizsgálatunk, minden, érted? Mert hiába gondolom én magamat egészségesnek, hiába gondolom, és bízom benne, hogy a feleségem is egészséges, de ha valamelyikünk nem egészséges, akkor mi azt vannak építünk mi házat? Az a pénz, amit megspóroltunk, azt költsük és fordítsuk a gyógykezelésünkre. Amikor azt a tervezőmnek elmondtam, meg a kivitelezőknek, hát azt mondják, hogy ők még ilyen nem találkoztak. Egyébként ez piszkosul alátámasztja mindazt, amiről eddig beszéltünk, hogy tehát ha ebbe is így tudsz gondolkozni, hogy így előre látva is, és megnézni azt, hogy egyáltalán tényleg érdemes-e belevágnom. Hát hány olyan esetről hallasz, hogy valaki elkezd építkezni, először is mentálisan belerokkan, mert ugye vitatkozik a kivitelezőkkel. Én abszolút tehát én nagyon profi módon leszerveztem mindent, én nem vagyok ott, nem vagyok jelen,
nekem küldik e-mailbe a jelentéseket, áttekintem, aztán kész. Most mit nézek azon, hogy egyense a fal, hát úgy értek hozzá, vagy jó helyen húzták be a villanykábelt, tehát tökre nem értek hozzá. Foglalkozom mindenki azzal, amihez ért. Nekem az a dolgom, hogy ennek megkeresem az árát, meg horgásszak. Tehát őnek az a dolgok, hogy profi módon megcsinálják. Tehát egyrészt mentálisan nem rokkanok bele, másrészt pedig ugye hányszor halljuk azt, hogy aki belerokkan mentálisan, ugye befejezi időt az építkezést, vagy elválnak a férj és feleség, vagy nehogy Isten nem élik meg. És nem azért, mert az építkezés tette őket tönkre, hanem volt egy olyan rejtett betegségük, amely sajnos akkor, amikor elkezdték az építkezést, nem volt tudható, és 2-3 év múlva, amikor az építkezéssel végeztek volna, mikor már élvezni kellett volna annak a jótékony hatását, nem élte meg, meghalt. Most nyilvánvalóan ezek az orvosvizsgálatok, amelyeket mi elvégeztünk, ezek se 10 évre látnak elő. Tehát bár mondjuk egy alsó-felső béltükrözés az 10 évre előre lát, tehát hogyha nincs bélpolipod, akkor valószínűleg a következő 10 évet meg fogod élni. De mondjuk egy ilyen PET-CT, amely ugye végigvizsgál, tehát mondjuk egy olyan rák betegséget is ki tud mutatni, máj, vese, stb., ami olyan rejtett helyen van, aminek nincs tünete, akkor valószínűleg, hogyha ilyened nincs, akkor a következő 2 évben valószínűleg ilyened nem lesz. Tehát ilyen borzasztó racionálisan gondolkodok mindenben, mert mondom, hogy ha kiderült volna, hogy bármelyikünkkel probléma van, én mielőtt aláírtam volna a szerződést, akkor azt mondtam volna, hogy nem lesz építkezés, nem csinálunk semmi beruházást, akkor hogy hívják a drága feleségemet, vagy magamat meg kell menteni. Ezt a pénzt fordítsuk erre. Ilyen egyszerű. Az én részemről. Akkor egy kicsit a gyerekekről is hadd kérdezzelek, mert ugye egy nagy lányod, meg most már nem mondhatom azt, hogy kisfiad, mert azért nagy a fiad is. A lánynál még érthető, hogy a horgászat nem érintette meg. Kisfiaddal ő vele mi a helyzet? Ő örökölte ezt mert tudom, hogy gokártozik, tehát ő neki az a nagy szerelme, ha még csinálja, gondolom. Hogy ő is örökölte tőled ezt a céltudatosságot, ezt a fanatizmust, csak éppen egy életnek, vagy egy sportnak a más területén kamatoztatja? A családunk minden tagjára abszolút igaz, hogy mindenki céltudatos, racionális és a földön jár, még akkor is, ha sokan azt gondolják, hogy említettem már korábban, hogy én rendkívül nagyképű vagyok. Szó nincs erről, tehát én céltudatos vagyok, tudom, mik a céljaim, és azokat meg akarom valósítani. Ugyanaz a feleségem, ugyanazt a nevelést, hát most ha ilyen családban nő fel a 2 gyerek, akkor ugyanazt a nevelést kapja, és ugyanilyen habitusúakká válnak. A lányom is horgászott kezdetben, de igazából ebből ő gyorsan kifordult, ő egy teljesen más dologban akar kiteljesedni, ő divattervező egyébként, ruhákat tervez nagyon magas szinten, és ez meg olyan dolog, tudod, hogy ha bejön, akkor baromi jó, ha nem jön be, akkor egy jó varrónő lesz belőle, mert megtanult varni is. Amikor ezt mondom meg, akkor mindig a fejét fogja, hogy jól ledegradálod a szakmámat, mert ahhoz, hogy jó divattervező legyen, meg kellett neki tanulni varni is. Legalább ezt tudod majd hasznosítani. Haldorád a ruházatban? Visszaköszön egyébként, vagy szoktál tőle ötletet kérni, vagy tanácsot kérni? Igen, egyértelműen igen. És sokszor segített is már egyébként ebben. Tehát belőle biztos, hogy nem lesz horgász. A fiam az sokáig horgászott, de igazából nem érdekli. Nagyon tehetséges, nagyon ügyes, nagyon jó horgász egyébként, tehát jó alapokat kapott nyilván tőlem, de ez totál nem érdekli, és ennek is megvan a pszichológiája. Egy junior fégyel kupán, ugye mi rendezünk, nagyon fontos az utánpótlás nevelést. Én ezt hangoztatom, sokszor mondom, hogy nagyon fontosak a gyerekekkel való foglalatosságok, nagyon fontos a horgásztábor, a horgászverseny, és ezt nem csak így blablabla mondom, hanem teszek is érte, tehát valóban sokat teszek az utánpótlás nevelésért, hiszen tudom nagyon jó, hogy a felnövekvő, feltörekvő generáció az én életutamat, azt követendő példának tekinti. Tehát nekem példaértékű életet, példaértékű dolgokat kell mutatnom, hogy valóban méltó legyek arra, hogy példaképként említsenek és nevezzenek engem. Szóval egy szó mint 100, egy horgászverseny, amit mi rendeztünk, ott egy apuka, aki egyébként a fia mögött állt. Ugye direkt módon a horgászverseny nem lehet segíteni a gyerekeknek, de van egy olyan szabály, hogyha a nagyfalat akasztanak, és nem tudja a gyerek megmeríteni, akkor az édesapa vagy a segítő bemehet, és akkor megmerítheti. És akkor pont a kis, tehát nagyon ügyesen fálasztott egy nagy testű alak, és mondom az apukájának, hogy nyugodtan bemehetsz, segíthetsz neki. Azt mondja, csak én elrontanám, azt mondja, biztos, hogy lelökném, vagy valami baj lenne. Hát de mondom, hát te is horgászol. Én, Isten ments, azt mondja, hogy horgásszak. Még így a fejét is fogta, hogy ezt nem is értem, hogy mékeit lennem, de hát mindegy. És akkor, de hát mondom, miért? Azt mondja, nem ismersz engem? Hát ez annyira kellemetlen, sokszor mondják, hogy tudod, én ismerlek téged, nem ismersz meg? Nem. Na mindegy. És akkor mondja, hogy hát ő Kovács József, nevét se tudom már, és ő NB1-es focista volt, mit tudom én, 10 éven keresztül a Fradiban, meg nem tudom hol focizolt, most jelen pillanatban edzőként dolgozik, megint csak egy ismert nagy budapesti csapatnál. Hát mondom, ne arra úgy fogalmam sincs, hogy ki vagy. És azt mondja, hogy képzeld, az én fiam, ugye a foci azért magasabb szinten van, ott vannak sportpszichológusok, ott vannak profi trénerek, edzők, azt mondja, hogy 4 éves lett, elkezdtem tenírozni.
Tehát nyilvánvaló, hogy felkészítsem arra, hogy tovább vigye az én örökségemet. Aztán nagyon tehetséges, nagyon ügyes focista. Aztán ez 8 éves koráig ment, amikor valami így történt nála, és azt mondja, nem akart edzésre menni. Azt mondja, képes volt a saját lábán is átesni, csak hogy ne kelljen focizni. Azt mondja, 12 éves koráig erőltettük, de azt mondja, láttuk, hogy ez nem megy, és akkor a sportpszichológus mondta, hogy figyelj, ezt el kell engedni. Nagyon egyszer az oka, ha van valaki, van egy apa, aki mondjuk ilyen esetben legyen a horgászat, amelyben ismert, hát Magyarország egyik legismertebb horgásza vagyok, tehát amit felépítettem, az ugye az nem hétköznapi, és akkor csak tényleg tényeket mondunk. Ehhez mérik a fiadat, aki ugye még jelen pillanatban senki, nyilván nem ledegradálva, bármit csinál, mindig az apjához hasonlítják, az nála egy ilyen lelki törés. Egy olyan frusztráció, amelyhez ő nem tud fölnőni egyik pillanatra a másikra. Abban az esetben, hogyha ő elkezd horgászni egy olyan családban, ahol senki nem horgászott, ahol mindenki focizik, bármilyen apró siker, bármilyen apró eredmény, azt ő maximálisan feltölti, és örömmel tölti el. Pszichológia, ugye, ha végig gondoljuk, teljesen logikus, mert ugye nem kell az apjával versenyezni, akit ugye hát egy élet alatt ért el azt, amit elért, ő nem tud 2 év alatt, vagy 3 év alatt, vagy 5 év alatt arra szinte fölnőni, ezért nyilvánvaló, hogy a gyerekek döntő többsége hiába van kitaposva az út. Hiába csak bele kellene ülni. Az esetek döntő többségében, és ez minimum 90%-a nem folytatja azt, amit az édesapja vagy a szülei megteremtettek. Az ilyen szempontból rossz is, meg jó is, és úgy a fiam ugye nem véletlen fordult a technikai sportok felé, a gokart felé, ott bármilyen apró siker, amit elért, az ő eredménye, és mi ott izgultunk vele együtt, és bármi, amit elért, azt mondom, az mind az övé volt, mert én nem tudtam vele versenyezni. Hát persze beütöm a gokartba, hát mindig szarrá vert, tehát... Tehát nagy valószínűség szerint az én gyerekeim nem fogják tovább vinni az örökségemet, és akkor ugye joggal merülhet fel mondjuk a Haldurádó rajongókból, hogy mi lesz, hogyha Döme Gábor az egyik túráján ott marad és meghal. Pont ezt akartam kérdezni. És akkor mi lesz a Haldurádóval? Tehát nyilván a Haldurádó termékek azért elég jól meg vannak alapozva, az még sokáig fog menni. Nyilvánvaló olyan mértékű innováció, olyan mértékű és mennyiségű új termék, mint amit ugye mondjuk például ebben az évben is láthattak, vagy láthatnak a nézők, hát majdnem 300 újdonsággal léptünk piacra, az valószínűleg nem lesz. Mert az esetek döntő többségében úgy 90% az én fejemből pattan ki az új termékeknek. Ugye nekem van meg a kapcsolatrendszer, amin keresztül ugye megversenyeztetve a gyártókat, végig a legjobb terméket tudjuk a piacra dobni. De azért a maga vállalkozás valószínűleg fog egy darabig döcögni, és akkor valaki jön, aztán megveszi, apró pénzért, és tovább viszi, vagy a legvégén lehúzzák a kukába, aztán ennyi volt. De ez már nekem nem fog fájni, bármilyen durva. Ez már utána. Mert ez már engem nem érint. Ez az én életem, az én vágyam, az én álmaim voltak, hogy ezek megvalósuljanak. Itt tartunk. Mi várható még a jövőben? Hogy látod, hogy 54 évesek vagyunk. Így van. Még azért nagyon messze, sokkal jobb kondiba vagy, mint én, azért te azért erre sokat adsz. Tehát maga az egészség megőrzése, erről sokat szoktunk beszélgetni. Ezt én irigylem is, csak nekem is tenni kéne már érte valamit. Tudom, hogy ez csak rajtam múlik. Rajta vagyok, mert elkezdtem kocogni. De hogy látod az elkövetkezendő 50 évet? Legyünk optimisták. Kimondom, 100 évig fogok élni. Tehát ezt kimondom, ezért meg is teszek mindent. Úgy élem az életemet, hogy ez be is valósuljon, be is következzen. Tudom, meg azt mondják, hogy a basszus. És akkor megérte, hányan fogtok meg gratulálni? Szerintem most sokan, akik itt vannak, akik fiatalabbak nálunk, boldogan, az idősebbek is akár, boldogan mondanák azt, hogy figyelj Gábor, most az egyszer legyen igazad, és ott lehessek, és gratulálhassak neked. Vagy éppen szíthassam. Szóval 100 évre játszok, ezért meg is teszek mindent. Ugye beszélgettünk arról, hogy hogyan tudom elviselni a kritikát, hogyan tudom elviselni a rossz indulatú megnyilvánulásokat. Mondhatnám azt is, hogy nézd rám. Tehát én azt gondolom, hogy koromhoz képest jól tartom magamat, nem vagyok leöregedve, nem vagyok eltespedve, aktív életet élek. David Attenborough jut az eszembe egyébként. Igen. Ugye? Ő is 100. Hát igen, most már 100, de hát és nagyon aktív. Tehát én azt gondolom, hogy a kor az csak egy évszám. Valaki 30 évesen is egyébként már 30 évesen is már idősnek tűnik, eleve mondjuk a genetikája olyan, hogy lekopaszodott, leőszült, stb. Míg van, aki 60 évesen, főleg a mai modern technikáknak köszönhetően is, hát úgy néz ki, hogy akár nő, akár férfi, hogy bárki számára vágyott lehet bármilyen szempontból. És itt egy meghatározó dolog van szerintem, hogy az agyad mennyire friss. Mennyire tudod felfogni, lekövetni a világ rendkívüli gyors változását.
messzé, de egyébként a mi vállalkozásunknak és a sikernek a titka az, hogy amellett, hogy én említettem, hogy maximum 5, de minimum 3 évre előre látom a trendeket, a tendenciákat, tudom azt, hogy hogyan kell megvalósítani, vagy amit kimondtál, hogyan kell olyan problémát generálni, amelyre egy tökéletes megoldást tudok akár nyújtani. Ezek megvannak, de azt se felejtsük el, hogyha most valaki megnézi ezt a filmet, inspiráló, motiváló, mindaz, amit itt hallott, és ő szintén horgászik, és ő eldönti azt, hogy Döme Gábor 2 akarok lenni, hasonló életet akarok élni, akkor most ezt sokkal, de sokkal gyorsabb és könnyebben le tudja követni, és meg tudja csinálni. Te tevékenységed, meg így az egész Haldorádónak úgymond a sikertörténete az igazából egy recept mindenki előtt, én azt gondolom. Tehát, hogyha most valaki hasonlóba gondolkodik így horgászat terén, vagy bármi másnak a terén, én azt gondolom, hogy van egy sikerrecept előtt, amit csak követni kellene, és én azt gondolom, hogy hasonlóan jó eredményt lehetne elérni. Van erre törekvés, vagy legalábbis én inkább azt mondom, hogy nem nagyon látok törekvést. Egy dolgot láttam, akiről biztos vagyok benne, hogy a ti know-how-tokat lemásolva tudod sikeres lenni. Te is tudod, kiről gondolok, de ugye az információról is ugye beszélgettünk, hogy ma már sokkal könnyebb hozzájutni bizonyos információkhoz. Miért nincsen mégsem az, hogy mindenki másolna ezt a receptet? Pedig hát nyilvánvaló, hogy mi a sikerreceptje, miatt őszintén beszéltem erről. Tehát valóban most a megfelelő technikai háttérrel, a megfelelő mennyiségű pénzzel, hogyha ez rendelkezésre áll, akkor azt gondolom, hogy viszonylag gyorsan hasonló jellegű vállalkozást fel lehet futtatni. Főleg az interneten. És nyilván azért a konkurensek, akik meghatározók a magyar piacon, azok figyelemmel kísérik, és gyakorlatilag ki is mondják, követendő példának tekintik a Haldorádót, ami részint megtisztelő, részint bosszantó, mert hát nyilván tőlünk vesznek el forgalmat, de ez sokszor egyébként jó, mert nekünk még összeszedettebbeknek kell lennünk, még ügyesebbnek kell lennünk ahhoz, hogy a piaci pozíciónkat meg tudjuk őrizni, vagy pedig növelni tudjuk. Én azt gondolom, hogy ami meghatározó, ami végül is talán a mi oldalunkra billenti a mérleg nyelvét, az 2 dolog, és ezzel senkit nem akarok degradálni, vagy nagyisten minősíteni. Tehát a sikernek 2 alapvető mozgatórugója van hosszú távon. Az egyik az, hogy legyél rendkívül kitartó, mert hát a siker az nem jön azonnal. Tehát nagyon sokan feladják már az első 1 évben, az első 2 évben, 5 évben, 10 évben. Tehát nehogy azt gondolja bárki, hogy hiába lesz 30 éves lassan a vállalkozásunk, hogy mi az első pillanattól fogva, az első perctől fogva milliókat kerestünk. Nem. Tehát örültünk, hogy a saját bérünket ki tudtuk termelni. Akkor mekkora nagy dolog volt, amikor már el tudtunk menni nyaralni. Tehát is ilyen egyszerű dolgokat mondok, amikor már volt annyi pénzünk, vagy végre a feleségemmel össze tudtunk költözni, és saját lakást tudtunk venni, hitelből. Szóval ezeknek az útját, módját végig kellett járni, és akkor mondjuk az utóbbi 10-15 évben van az, amikor már tényleg ugye a Haldorádó egy erős, markás, meghatározott cég, amely komoly profitot is termel. Tehát nem panaszkodom, jól megy a dolog, és maradjon is sokáig. Szóval rendkívül kitartónak kell lenni, a másik pedig, ami egyértelműen meghatározó, az a szakértelem. És ugye itt jön az, hogy nincs horgászoktatás. Tehát hogyan lehetsz eredményes és valóban szakértő horgász? Jelen pillanatban csak tapasztalati úton. És tapasztalatot csak akkor tudsz gyűjteni, ha sokat horgászol. De pontosítok, akkor tudsz szerintem tapasztalt, eredményes és sikeres horgász lenni, hogyha nagyon sok helyen horgászol, nagyon sokféle módszerrel. Minden vízterületnek megvan a maga rendkívül eredményes és profi horgásza. Most miközben ezt mondom, valakinek a feje, szeme, arca felötlik, és tudja, hogy az, amikor kimegy, az mindig fog halat. Egy interjú során megkérdezték tőlem, hogy te valóban eredményes horgásznak gondolod magadat? Hát mondom, persze. Valóban jó horgásznak gondolod magadat? Hát persze. Direkt provokálta az újságíró, de mondom, miért kell ezt kvázi nekem bizonygatnom? Mert azt mondja, hogy nagyon sok olyan horgászat találkozott, amit az előbb említettem, hogy adott vízterületen a sikeres, a meghatározó, viszont mégsem adja át a siker receptjét, mégsem adja át egyébként azt a tudást, hogy megszerzett.
Mert ugye a következő kérdés az volt az újságírók, hogy miért gondolom én azt, hogy sikeres és eredményes horgász vagyok. És én azért is gondolom magamat ennek, mert én a megszerzett tudásomat továbbadom az embereknek. Ezzel is segítve, tanítva őket. Míg az előbb említett eredményes horgász egy adott vízterületen, az esetek döntő többségében a tudását az séba viszi. Nem adja át. Tehát ő egy eredményes, de mégsem sikeres horgász. Szóval ezekben az emberekből soha nem lesz vállalkozó. Egyébként ugye az, hogy ilyen szintre eljussak, ahhoz azért az is kell, hogy közgazdász végzettségem van, tehát ilyen szempontból jó iskolát választottam. A számítástechnikai tudásom megint csak egyébként jól jött. Utólag azt mondom, hogy nem lett volna baj, ha van egy főiskolai vagy egyetemi végzettségem, de akkor egyszer nem fér be az időbe. Tehát úgy éreztem, hogy az hátráltat a kitűzött karrieremben, egyszerűen elvesz tőlem 4 évet. Így is nagyon lassú volt, ugye beszéltünk erről az interjú során, mire abban az időszakban előrébb lehetett lépni. Szóval egy a lényeg, hogyha valóban kitartó vagy, ha valóban elszánt vagy, ha valóban elhivatott vagy, ha valóban erre születtél, akkor sikeres leszel. És emellett ugye nyilvánvaló, hogyha megvan a megfelelő szakértelmed, a kettő kombinációja azt eredményezi, hogy hasonlóképpen, mint én, egy hasonló életutat, pályát tudsz bejárni, és a kitartáshoz még az is hozzátartozik, hogy jelen pillanatban mivel lehet kitűnni egy feltörekvő horgásznak? Fogsz egy 20 kilós pontyot, fölteszed a Facebookra. Nem az a kérdés, hogy hány napig, hanem hány percig érdekes. Fogsz egy 35 kilós pontyot, mondjuk az én Mira csatornámon az érdekes volt 1 napig. De az is Isten, hogy 1 napig érdekes volt, érted? Begyűjtött itt 7-8 ezer lájkot, aztán kész. Milyen halat kell ahhoz fogni, hogy sokáig róla beszélnek. Hát régebben, amikor ugye elkezdtünk nyomtatott sajtóba írni, ott megjelent a nyomtatott sajtóba, ami havonta egyszer jelent meg, hogy te fogtál egy extra nagyméretű csukát, vagy pontyot, vagy bármit, egy hónapig róla beszéltek. Most ez kizárt. Tehát ahhoz, hogy az én vállalkozásomról rólam folyamatosan minden nap beszéljenek, nekem ehhez minden áldott nap hírt, információt kell adni. Nekem még egyértelműen folyamatosan tartalmat kell gyártanom. Irgalmatlan munka egyébként ez, és ugye nem elég tartalmat gyártani, tovább megyek, érdekes, informatív, különleges és folyamatosan változó tartalmat kell gyártani. Hogyha ennek nem tudsz megfelelni, már például a legtöbb cég, legtöbb horgász nem tudnak megfelelni, akkor igazából eltűnsz. És vannak, akik képesek erre 1 évig, 2 évig, 5 évig, 10 évig. De basszus, én azt 30 éve csinálom. Tehát ugye az egészben ez a lényeg, hogy azért beszélgetünk mi most, azért vagyok ezen a szinten, mert ezt tartósan tudom csinálni. És nyilván valószínűleg még sokáig tudom ezt megoldani, és azért tudtam ezen a szinten maradni, mert mindig meg tudtam újulni. Tehát ugye most sokan sérelmezik azt, hogy hol vannak a féderes filmek. Az egy korszak volt. Ugyanúgy, mint volt egy úszós korszakom. Úgy döntöttem, hogy az úszolást befejezem, akkor jött a féderezés. Most nem fejeztem be a féderezést, de nyilvánvalóan nem ez a prioritás. Most mellette ugye olyan helyekre megyek, olyan veszélyes halakra horgászom, amely nyilván szó szerint veszélyes, az életembe is kerülhet. Ugye korábban már említettem, hogy voltam egy túrán januárban, Vietnámban. Tehát már a nézők megnézhették ezt a filmet, amiről beszélni akarok, amelyre említést teszek. Szóval ott majdnem ott hagytam a fogamat. Megszúrt ugye egy olyan hal, most akik esetleg nem nézték meg a filmet, azoknak javaslom, hogy nézzék meg itt a reklám helye, Haldorado YouTube csatornáján, a legendás harcsás vizeken 8. részét, amelynek a címe Ázsia legnagyobb harcsája. A kitűzött egyértelmű célom az volt, hogy megfogjam Ázsia legnagyobb halát. Bármilyen külföldi túrára készülök, mindig egy meghatározott cél motivál, mindig meg van fogalmazva, le van írva, hogy miért megyek. Szóval most az volt a célom, hogy megfogjam a földrész legnagyobb harcsáját, a Mekong catfisht, amely hol máshol, hanem a Mekong folyóban élne eredeti életterén. Vietnám. Így van, és a legnagyobb esély erre a Mekong deltájában mutatkozott, amely Vietnámban található. Vietnám egy nagyon barátságos, nagyon szép ország, teljesen veszélytelenek gondoltam, mindaddig, amíg a horgászat közben fogtam egy olyan halat, amelyről nem tudtam, hogy milyen hal. Ugye ez később kiderült, egy szürke angolna harcsa névre hallgató, nagyon veszélyes és mérgező hal, amely halált is okozhat. Lehet, hogy téged megcsíp, neked kutyabajod nem lesz tőle, de ugye vannak olyan allergén anyagok a szervezetünkben, amelyek eltérően működnek, reagálnak egy-egy szúrásra, és amikor ez a hal megszúrta a bal gyűrűs ujjamnak a belső felét, az nem elég, hogy átlagostól jobban vérzett és csípett, de azt gondoltam olyan, mint a törpeharcsa. Tehát ezernyi törpeharcsa megszúrt, majd túl leszek rajta.
De azt nem gondoltam, hogy néhány percen belül a kezem lebénul, először így lezsibbadt, és utána lebénult, és nem tudtam összezárni az ujjaimat. Nem tudtam kontrollálni, de ez a zsibbadás, ez a kellemetlen érzés, ez nagyon gyorsan haladt tovább az alkalomra, a felkaromra, majd meg sem állt a szívemig, és egy nagyon erős ilyen szívtájéki, szúró, feszítő érzést adott, amit előtte életemben soha nem éreztem. Nem tudom, milyen a szívinfarktus közeli állapot, de valószínűleg valami hasonló lehet. Na most ugye kiderült, hogy ez, ha tovább halad, akkor megállíthatja a szívedet. Tehát nincs kecmec, megáll a szíved, légzési problémám is volt, vagy a tüdőt. Tehát mind a kettő szép halál. Tehát, igen, egészséges. Tehát nem, hogy halált okozhat. Tehát vagy megfulladsz, vagy szívinfarktus, vagy szívmegállásra meghalsz. És akkor mondták, hogy hát ez lehet, hogy kicsit jobban reagál, vagy túlreagál a szervezetem, de ez egy másodszám belül el fog múlni. Egy orosztán belül ez nem, hogy javult volna, hanem rosszabb lett, már ilyen lábrebegésem is volt, meg már egyfajta pánik hangulat is egyébként urá lett rajtam, tehát bármennyi is nagyon erős az önkontrollom, bármennyi is tudom az érzelmeimet, indulataimat mederbe tartani és kontrollálni, azért ott életemben először végig gondoltam az életemet. És akkor azzal nyugtáztam, ez még nagyon fontos egyébként mindenki számára, hogy ugye hányan vannak úgy, hogy azért nem teszem meg, azért nem megyek el egy egzotikus utazásra, azért nem veszek meg egy drágább autót, azért nem veszek meg egy drágább ruhát, mert mi van, ha megszólnak? Meg mit gondolnak rólam? Ezen rég túl vagyok. Tehát, hogyha az életedet úgy éled, hogy mindenkinek meg akarsz felelni, hogyha mindig azt kérdezed magadtól, hogy de hát mit fognak szólni, és amikor eljutottál addig a pontig, hogy ott feksz a halálos ágyadon, és még épp elmével végig tudod ezt gondolni, akkor valójában számított, hogy mit gondoltak ezek az emberek? Mert már nem tudod visszacsinálni az elmúlt időt, már nem tudod visszahozni, te már nem tudsz elmenni arra az utazásra, hiába veszed már meg a halálos ágyadra azt a szép ruhát, és még hosszasra sorolhatnám. Tehát én már réges-rég úgy élem az életemet, ahogy az nekem jó. Úgy élem az életemet, ahogy azt én szeretném élni. Én valójában azon ritka emberek közé tartozom, aki az álmait éli. Gyerekkoromban nekem volt egy földgömböm. A szüleimtől kaptam egy földgömböt, ez igazából élelámpa volt. Igen, emlékszem. Mikorunkban ez divatos volt, tehát fölkapcsoltuk, és akkor mindig, hogy csodálkoztam rajta, hogy milyen szép ez az amerikai földrész, és 2-ből áll ráadásul, azt a mindenségit. Akkor milyen nagy Ázsia, úristen, hát az olyan messze van. Ausztrália, hát az elérhetetlen. Hát a tavalyi évben fordult elő először, hogy én 6 földrészen horgáztam. Tehát az egész világot végighorgáztam. Majdnem 20 országban horgáztam, ugye, hát Európában több országban értelemszerűen, akkor az észak-amerikai kontinensig külön választom Amerikát, ugye horgáztam Észak-Amerikában, horgáztam Dél-Amerikában többször, akkor horgáztam ugye Ázsiában, horgáztam Ausztráliában, és természetesen horgáztam Afrikában is. És azok az emberek, akik kezdetben egyébként ugye azt firtatták mindig, hogy na, nagyon jó megy a Haldorádónak, hát ugye az én csalimból meg az én pénzemből vették meg, és mennyit költöttél nálunk? Vettem egy doboz spécikon gumikukoricát. Hát köszönöm szépen, az is nyilván hozzá számított, de valószínűleg nem a te pénzedből tehetem ezt meg. És ami fontos, ugye én nem úgy járom a világot, magamutogató módon és polgárpukkasztó módon, még akkor is, ha nyilvánvalóan ez sok embernek visszatetsző és irritáló, hogy na, hello, sziasztok! Nem tudni már magyar, hát angolul se tudok, nem hogy magyar, de nem tudni már magyar, és most itt vagyok itt a dzsungelben, és nekem nagyon jó lesz, higgyétek el, és süt a nap, nem tudom, otthon hideg van? Ó, szar nektek. Na hát ezeket mind fejbe verném. Tehát akik így kommunikálnak, akik így adják elő magukat, és sajnos vannak sokan ilyenek, és ezért is rossz akár az én megítélésem is időnként, mert ezek az emberek azonosítanak. Na most ugye ezt a viselkedési formát én soha, de soha nem engedtem meg magamnak. Én büszke vagyok, boldog vagyok, hogy elmehettem oda, én bemutatom az adott országot, bemutatom annak a kultúráját, bemutatom annak a sajátosságait, bemutatom annak a halfajtának a megfogásnak a nehézségeit, és remélhetőleg a végén együtt örülnek velem a nézők. Tehát ugye ez motivál, ez ad nekem célt. És akkor visszatérve erre a halszúrásra, ugye nem tudtam, mi lesz ennek a vége, de végig gondoltam az életemet, és azt mondom, hogy nekem szép életem volt. Tehát most durva, most itt véget ér az interjú, kilépek az ajtól, és meghalnék, akkor is azt mondom, hogy boldogan halnék meg, mert amit én kiterveztem, amit én szerettem az életembe elérni, az már teljesült. Ez nem jelent azt, hogy nincsenek céljaim, nagyon komoly céljaim vannak, de hát ha most végignézed, hogy hány országban horgáztam, ha végignézed, hogy hány országban filmet készítettem, tehát mondjuk akár az elmúlt évem is, nem tudom, hogy van-e a világon még egy olyan ember, aki ennyi országban horgáztott, és erről mindről filmet forgatott. Tehát a világon, nem Magyarországon, nem Európában, hanem lehet, a világon nincs több. És azt magyarként értem el. Szóval
azt gondolom, hogy szép életem volt, van, és remélhetőleg lesz is, és ott bepánikoltam ott abba a szituációba, hogy most ezt túl fogom élni, vagy sem. Kiadtam a parancsot a Mekong deltájában, ami a világ egyik legnagyobb folyója, az Isten háta mögött van 3 kilométerre, mi is horgáztunk, hogy menjünk vissza hajóval a kiindulási pontra, a bázispontra. De hát az is több orosz volt, mire visszaértünk a hajóval. Nagyon szarul voltam már. Akkor Ho Chi Minh City volt a legközelebbi nagyváros. Nem nagyváros, 9,5 millióan laknak benne, tehát mint Magyarország. Mire Ho Chi Minh Cityben megtaláltuk azt a magánklinikát, ahol el tudtak látni, azt gondoltam, hogy meg fogok halni. Tehát akkor nagyon szarul voltam, nagyon rosszul éreztem magamat, kétségbejtő volt egyébként. Ott az orvosok azonnal fölmérték a helyzet súlyosságát, meg ott helybe tudták, hogy olyan kezeljék ezt. A lényeg, hogy azonnal infúziókat kötöttek rám, azonnal injekciókat nyomtak belém. Ugye az injekcióban az ugye antihisztamin volt, ami az allergiás reakciót csökkentette. Tetanusz injekciót nyomtak, 2 a seggembe. Tehát nagyon komoly kezelésnek vetettek alá, benn is kellett maradnom, ágyba fektettek, stb. És soha nem voltam még kórházban, külföldön. És le a kalappal az orvosi ellátás előtt, le a kalappal a hozzáállásuk előtt tényleg viszonylag gyorsan helyrehoztak. Tulajdonképpen a vietnámi túrának kampec lett, hát ez nyilván ketté törte az ottani karrieremet, kedves sem volt, meg életerőm sem volt kimenni a vízre, de ami a lényeg, túléltem, mert sajnos kimondták kerekperec, hogyha ez a mérgezés még magasabb fokozatra kapcsol, akkor egy olyan fázisba kerül, egy olyan fokozatba kerül, ahol nincs visszaút, ahol meghalsz. Hát most gondolj bele, hogy én mindig attól rettegtem, el is hagy meséljek őszintén, hogy egyszer akkora halat akasztok, érted, hogy beleránt a vízbe. Tehát fogtam igen, tehát volt már, akasztottam ilyen halakat. Tehát vagy mondom, egy hal úgy megüt, vagy úgy megcsap, érted, hogy elveszítem az eszméletemet, beleesek a vízbe, azt megfulladok. Hát azt nem gondoltam, hogy egy 15 cm-es harcsa fog kivégezni, egy kis takonyhal fog kivégezni, érted. Tehát ez ilyen banánhímon való elcsúszás. Hát mint az ausztrál állatvédő, akit végül is egy rája szúrt szíven, nem jutott szembe. Irvine. Igen. Olyan hajmeresztő sztoriai voltak, és akkor egy ilyen ártalmatlannak tűnő manta pont szíven szólt, és meg is halt, igen. Tehát nyilván van az a mondás, hogy ha bátor vagy, és jó terepjáród van, csak az a kérdés, hogy mikor akadsz el, mert ugye nyilvánvalóan minél jobb terepjáród van, annál távolabb mész a lakott területtől, és annál nehezebb lesz majd kimenteni. Szóval én is ugye egyre magasabbra tolom a tolerancia küszöbömet, egyre magasabban van a veszélyességi szint, amit én veszélyesnek érzek. Amikor családi körben vagy szűk baráti körben beszélgetünk, az emberek általában fogják a fejüket, és úristen, az égbe. Tehát nem lenne az a pénz, tehát nem az, hogy te fizetsz, hanem nekem fizetnének, akkor sem mennék el. De ugye itt jön az, hogy az emberek döntő többség azt gondolja, hogy ez csak pénzkérdése. Tehát miért nem látunk akár Magyarországról, vagy Európából több ismert horgásztól, ilyen veszélyes helyekről filmeket? Miért nem látunk? Hát azért, mert egyszer azt mondja, hogy ha eljutottam egy bizonyos szintre, van ennyi pénzem, akkor nincs az a pénz, amiért oda elmenjek, mert nem érzem biztonságosnak. De ugye én nyilván az én esetemben ez nincsen, én még ettől sokkal bátrabb, és sokkal vadabb és merészebb helyekre akarok eljutni, és nem érzem ezt veszélyesnek, kockázatosnak, de az a baj, az operatőrök meg már nem akarnak velem jönni. Tehát azok féltik az életüket. Mert hát ugye a következő lépés az, hogy hogyan lehet, beszéltünk arról, akár 30 éven keresztül ebben a szakmában úgy megmaradni, hogy az embereket érdekelje az, hogy mit akarsz mondani. Tehát nem mondják azt, hogy te vénfasz, hát érted, hát neked már nyugdíjba kellene rég menned, már bele vagy fásulva, már nem tudsz nekünk újat mondani. Ehelyett mit olvasom minden Facebook bejegyzésem alatt, ami ilyen érdekes, mit olvasom minden YouTube filmem alatt, alig várjuk a következő filmet, Gábor, jó egészséget kívánunk, vigyázz magadra, nagyon szuper, amit csinálsz. Tehát ezek a bátorító, buzdító, kellemes hozzászólások, amelyekre mindannyian vágyunk, van, aki kimondja, van, aki nem. Ez ad erőt és motivációt arra, hogy a következőt megcsináld és nyilvánosságra hozd. Szóval... Ez érdekes dolog, mert pont most követem a rakoncai expedíciót, hogy az a Rakoncai Gábor, aki egy kajakkal, vagy kenúval, nem is tudom, kenúton áll, azt hiszem, hogy ilyen átalakított, az óceánt szeli át, és nem tudom már hány napig tart az útja, és hát olvasom a napi beszámolóit, és mindig azon gondolkoztam, hogy mondom, itt van ez a fiatal ember, családja van, hogy a bánatér indul már neki az óceánnak, mert nem is először, hanem ez ment a hanyadik túrája, és a iszonyatos viharba, nem tud kijönni. Az életét kockáztatja minden nap. Az életét kockáztatja minden nap, és mégis csinálja, és megy előre.
És ugye meg szokták tőlem kérdezni azt, hogy hát a döme mi a francnak megy Uruguayba, meg a bánat tudja, hogy hová, mi haszna van annak a Haldorádóból. Na most mondom, és néztem ezt a rakoncai expedíciót, mondom, ebből aztán végképp mi haszna van egy rakoncai Gábornak, hogy ő most átszelte az Atlanti-óceánt, azon kívül, hogy azt mondta, hogy igen, én ezt megcsináltam, hogy téged az motivál téged is így előre, hogy menni tovább, ezek után is most, hogy majdnem ott hagytad a fogadat, és mondtad, hogy még durvább terveid vannak, amennyiben Peti persze vállal. Piralba bárki, aki Hogy bárki, aki ezt bevállalja. Igen. Hogy mi lehet ennek a vége is, hogy meddig hajt ez téged, hogy érzed, hogy mennyi cucc van még a padláson, hogy mi az, amikor majd váltanod kell erről is. Hiszen az eddigi életutadon azt mutattad, hogy időközönként jöttek váltások. Ebbe is lesz váltás, vagy azt mondod, hogy ezt most kimaxolod, ameddig lehet, és akkor utána egy kicsit azért tényleg visszavonulsz, és élvezed a nyugodt életet? Mindenképpen szeretnék kimaxolni. A legvágyottabb halam, amelyet szeretnék megfogni egyébként, az a Goliath Tigerfish, az a Goliath tigris hal, ami Kongóban érhető el. Na most remek polgárháború. Maga a horgászat az nem egy bonyolult horgászat, nyilván nem könnyű, tehát a Kongó folyó egy irgalmatlan nagy vízhozamú, nagyon gyors folyású. Jeremy Wade-nek a filmjében egyébként lehet látni. Nagyon megtisztelő sokszor, hogy Jeremy Wade-del hasonlítják össze az életutamat, a tevékenységemet. Én nagyon nagyra tartom őt. Hozzá kell tenni, hogy a világ legismertebb horgászáról beszélünk, tehát Jeremy Wade jelen pillanatban a világ legismertebb horgásza. Átlagkörökben is, ugye, mert ő alapvetően nem horgászfilmeket, hanem horgászúti filmeket csinál, amelyek nagyon-nagyon jól meg vannak szerkesztve, ugye a BBC-vel közösen dolgoznak, tehát ő tulajdonképpen a világ legjobb horgász színésze is. Tehát én óvatatlanul Indiában, Ugandában, és még jó néhány helyen összefutottam olyan guidokkal, akik szintén kalauzolták és segítették a munkáját, tevékenységét Jeremy Wade-nek. És ők mondták azt, hogy óriási stábbal érkeznek. Tehát ott tényleg a kapás az ekkor jön, ekkor ülik a vízbe, mindig lehet tudni, hogy a hal az el fog menni, óriási dráma van, és a végén van egy darab hal. Tehát nem úgy csinálja, mint egy ismert magyar horgász, akinek a 24 perces filmjében 48 darab hal van, hanem ott van egy, és az pont elegendő. Tehát nem azzal akar kitűnni, hogy milyen sok halat fog, hanem az, hogy végül azt az egy halat megfogja. Ugye a vadászathoz hasonlítják egyébként ezeknek az extrém halaknak a megfogását. Most amikor elmész Afrikába, jó, mondjuk az se egy nagy túlvágy egyébként, és akkor elé teszik az elefántot, lelőtted, nem fogsz még 22 elefántot lelőni. Az egy elefánt megvolt, csak akarsz egy kafferdivajt, akarsz egy antropot, stb. Tehát meg ezek a halak, amikre én horgászok, az esetek döntő többségében nincs is már sok belőlük. Szóval szeretném ezt kimaxolni, ameddig lehet, amíg a fizikai és mentális állapoton ezt lehetővé teszi. Ugye hozzá kell tenni, mondtad, hogy talán egy kicsit jobb fizikai állapotban vagyok, mint te, hát ezért is teszek. Én minden áldott nap sportolok. Én minden áldott nap, hát tudod, amikor együtt voltunk, akkor is láttad, én mindig a világ bármely részén vagyok, egy nagyon egyszerű sporteszköz hiszek magammal, a két kezemet, fekvőtámaszt nyomok. Tehát jó, emellett még van ilyen karerősítő, amikor otthon vagyok, akkor még húzockodok, meg tolóckodok, tehát ezzel próbálom teljesíteni a testmozgást, de minden nap, amikor fölkelek, a legtöbb ember ugye kávéval, vagy valamilyen serkentőszerrel indítja a napját, én fekvőtámasztal indítom a napomat, és az pont elegendő ahhoz, hogy karba tartsam magamat, nagyon figyelek az étkezésemre, nem eszek, megpróbálom elkerülni akkor így helyesen az egészségtelen ételeket. Nyilván vannak szituációk, amikor nincs mód, mert különben éhehalsz, tehát most a dzsungel közepén nagyon nem válogatsz, tehát amit elé tesznek, azt ott megeszed szőröstől, bőröstől, megeszed a teknősbékát is, meg az antilopot is, bármit, csak ne halljál éhen, tehát van ilyen. Szóval, és ha ezt kimaxoltam, akkor kitalálok magamnak valami új célt, ami egyébként kiteljesedhet abban, amihez még nekem nagy kedvem lenne, hogy mondjuk most évente egy gyerekhorgásztábort csinálunk, és akkor nekem gyerekkoromban nagyon nagy kedvencem volt, szerintem miközben ezt mondom, már tudod, és a Tüskevár című film, és ott Matula bácsi. És akkor egy ilyen Matula bácsi szerepben egyébként el tudnám magamat képzelni, ahol egyébként kifejezetten gyerekekkel foglalkozni, utánpótlással foglalkozni, de nem egy héten keresztül, hanem mondjuk egy nyáron, vagy egy éven keresztül, vagy egy horgásziskolát alapítani, hogyha ennek egyáltalán meg lesznek majd a legális lehetőségei, feltételei. Tehát csak is az motivál, hogy még egyszer mondom, megszerzett tudás, tapasztalatot méltóképpen átadni a jövő generációjának, a gyerekeknek, és akkor itt jön megint az a falsduma, ez egy totál bullshit szerintem, hogy a gyerekeket már elviszi egyébként a mobiltelefon, elvisz a számítógép, már nem akarnak jönni horgászni, a francokat nem. A gyerekek nagyon szívesen horgásznak, csak az nem mindegy, hogy hol szólítod meg őket, és hogyan. Ugye erre jó példa a TikTok,
amely ugye kezdetben tényleg csak inkább a 14 év vagy 18 év alattiaknak volt a média felülete, most már egyébként egyre többen mennek át más média felületre, mert tudják, hogy az édesanyjuk, édesapjuk is ott van, és látják a tevékenységüket. A Facebook az végképp az öregeknek van, úgy tartják a gyerekek egyébként, tehát a gyerekeim azok abszolút nem is vannak fönt a Facebookon. TikTokon meg most már általam ilyen ismeretlen média felületeken vannak, amik én nem vagyok jelen, ezáltal nem látom, hogy mit csinálnak. Még. Igen. Szóval egyszerű, mint 100, ha megfelelő médiafelületen, megfelelő formában, megfelelő hangnemmel szólítod meg őket, akkor boldogan mennek horgászni, és sokkal aktívabban is nagyobb elszántságot csinálják, mint bárki más. Tehát el lehet őket húzni bárhonnan. Jó, hát én nagyon szépen köszönöm. Én azt gondolom, hogy így ezzel a zárszóval végére is érhettünk a beszélgetésnek, bár szerintem még biztos tudnánk, hogy 4-5 órán keresztül annyi téma lenne még, de én nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél a Haladóba és megosztottad így a gondolataidat. Szerintem akik nem ismernek, ők megismerhettek ebből, akik ismernek, ők lehet, hogy más oldaladról ismertek meg, akik nem szerettek, ők lehet, hogy egy kicsit átgondolják, hogy hát azért mégse egy patás ördög ez a Döme Gábor, és amit ő csinál, az nem rossz indulatból csinálja, hanem azért, hogy segítsen. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy itt voltál, és hát kívánom, hogy valóra váljanak az álmaid továbbra is, és az a 100 év az valóban meglegyen, és tényleg azt kívánom, hogy ha addig nem is 100 éves korodban mindenképpen egy podcastot csináltok. Hát azt kívánom, hogy egymásnak gratuláljunk. Nagyon szépen köszönöm, Gábor, hogy itt voltál, nektek pedig azt, hogy figyelemmel kíséritek ezt a nem túl rövid podcast lesz, szerintem ezzel ismét egy rekordot sikerült dönteni itt a Haladóba, ez az egyik leghosszabb podcast adás lesz, de biztos vagyok benne, hogy ez is, mint az összes többi inspiráló volt, és lendületet ad azoknak, akik esetleg egy kicsit bizonytalanok a horgászatot, illetően, hogy azért ebből igenis ez lehet egy életcélja is mindenkinek. Sziasztok! Köszönöm szépen, sziasztok!